Hare Krishna. Everyone, we're back to English. Hare Krishna mindenki. Most visszatérünk az angol leckéhez. We sort of missed out 3 sessions, I think. 3 alkalmat kihagytunk. And that means that actually we would have been finishing now, today. És ez azt jelenti, hogy ma fejeztük volna be körülbelül. We would have done 5, 6, 7. Today would be 8, and then maybe I would have done a wrap-up, a summary. Az 5., 6., 7. már kész lennénk, ma lett volna a 8. vers, és akkor lehet, hogy lett volna még egy összefoglaló And végén. That can't be next week, because next week we have Gita Jayanti. És következő hétvégén nem lehet, mert következő hétvégén Gita Jayanti van. In other words, just please keep in mind for everyone who's also out there that next week we won't be having Siksastakam. Úgyhogy azok is, akik távolról néznek minket, tartsák az eszükben, hogy jövő hétvégén nem lesz Siksastakam. But rather we'll be having Gita Jayanti, and that's in Hungarian. Hanem magyarul lesz Gita Jayanti. And actually the Gita Jayanti is on Sunday, and that's actually just for our outreach members. És ez vasárnap lesz, és csak a prédikálásunknak a célközönségének. And on Saturday we're doing a Bhagavad Katha. És szombaton pedig Bhagavad Katát tartunk. Which is for those devotees who have bought, or those people who bought sets of Bhagavatams from Astasaki. És ez azok számára lesz, akik Astasakitól vettek egy egész szett Bhagavatamot. So that's sort of a packed weekend, and it doesn't allow me to fit in a Siksastakam lecture. Úgyhogy ez egy sűrű hétvége lesz, ami miatt nem tudok Siksastakam leckét tartani. And that's the 5th. So that means 12, 19, 26. Anyway, we'll do another 1 or 2 during December. Szóval az 5-e lesz, úgyhogy 12-én, 19-én, 26-án meglátjuk, minden esetre lesz néhány még decemberben. And we'll probably end up going into January for a week or so. És valószínűleg bele fogunk lógni a januárba egy hétre. I don't know who's going to tune in on Christmas. Nem tudom, ki fogja nézni karácsonykor. Everybody's going to be busy with their families. Mindenki el lesz foglalva a családjával. Okay. So just a few things before we move on. Néhány dolog, mielőtt tovább megyünk. Thank you for everyone for their prayers and so on for both my recovery as well as devotees here in New Vrajadam. Mindenkinek nagyon köszönöm az imáit a saját gyógyulásomért és az új Vrajadami bakták egészségéért. In English it was a wipeout. Ahogy angolul ezt mondják, ez ilyen áradat volt. That wipeout in terms of how many devotees here in Krishna Valley got the virus. Abban kapcsolatban, hogy mennyien kapták el a vírust Krishna völgyben. Good thing is no one really had to go to the hospital. A jó dolog az, hogy senkinek nem kellett kórházba menni. Which obviously means also that there were no fatalities. Ami nyilvánvalóan azt is jelenti, hogy nem voltak halálos esetek. And now there are no new cases. És most nincsenek új esetek. At least here we've got some of the Sankirtan devotees who are traveling. Legalábbis itt van néhány Sankirtan bakta, akik utaznak. So everybody out there, if you haven't had it, mindannyian, akik kint vagytok, hogyha még nem kaptátok el, don't get it. Ne kapjátok el. It's not pleasant. Nagyon kellemetlen. It's not a flu. Nem egy influenza. It's unique. Egyedi. And
And I got off quite light by comparison to some much younger devotees here in New Bridgetown. És én egész könnyedén átmentem rajta néhány nálam sokkal fiatalabb baktához képest itt Új-Rajadánban. So it's not just for old folks who are in danger, but everyone. Szóval nem csak az idősek vannak veszélyben, hanem mindenki. Okay, so I said next week that there's no Gita Jayanti. Szóval már mondtam, hogy jövő héten Gita Jayanti van. In the last 3 weeks we've had 3 Nitya Sevas. Az elmúlt 3 hétben 3 Nitya Seva érkezett. Tot Arpad and Iboya, Kathleen Porter and Somyendu and Monideep Pal. They were our, thank you very much for those devotees who Köszönjük. came to service of Radha Shyam. Köszönjük szépen mindazoknak a baktáknak, akik szolgálatot ajánlottak így Radha Shyamnak. Tomorrow is the last day of Kartik, right? Holnap van a Kartik utolsó napja. You've only got one more day to do Nitya Seva if you haven't up to now. Már csak egy napod van, hogy befizesd a Nitya Sévát, ha még nem tetted eddig. This Nitya Seva gives 1,000 times the result of the one that starts on 30 days, half September, April, June, and that starts on 1st of December. És ez a Nitya Séva, ennek 1000-szeres hatása van ahhoz képest, ami december 1-én kezdetek. So, Radha Shyam is here, and there are still many days open for service to be taken. És Radha Shyam itt van, és még sok nap van nyitottan az ő szolgálatukra. I forgot. Anyone here has it? Oh, you've got. Here is Sankalpa Kamudi. Itt van a Sankalpa Kamudi. Bhakti Devi tells me they're going like hotcakes. Bhakti Devi mondta, hogy úgy fogy, mint a süti. I haven't the faintest idea what a hotcake is in English. I've never seen or eaten a hotcake. Még soha nem ettem ilyen forró sütit. They're going like samosas. Úgy fogynak, mint a szamószák. At least samosas on my plate. Legalábbis én szeretem a szamószákat. And so, yes, by all means, please place in an order. Mindenképpen rendeljetek. And particularly those who are in the UK, we're having a shipment, a devotee who will be driving up to the UK. So if you want to book, deliver it quickly, then it's leaving soon. És főleg Angliában, akik laknak, számukra fog menni autóval egy rakomány, úgyhogy rendeljétek meg. In terms of look, it's my favorite book. It's been sitting on my desk ever since I first got it. A kinézet szempontjából ez a kedvenc könyvem, ott van az asztalomon, amióta megkaptam. This sort of larger format of Krishna and Vrindavan series is really, really beautiful. A Krishna Vrindavanban sorozatnak ez a nagyobb formátuma nagyon gyönyörű. Hare Krishna. I started working on the next book. Elkezdtem dolgozni a következő könyvön. I got a little slowed down during my illness. A betegségem alatt kicsit lelassultam. My head was foggy, just like it's foggy outside. Ködös volt az agyam, persze most kint is köd van. It's still a little foggy, so I can't guarantee how well I'm going to be doing today. Még mindig egy kicsit ködös, úgyhogy nem tudom garantálni, hogy milyen jól fog menni mai lecke. In theory, this book, Vilap Kusumanjali, will be available in the spring, late spring. Elméletben ez a Vilap Kusumanjali könyv, ez tavasz végén lesz elérhető. Let's see, at least I learned enough not to make too many
rock solid or cemented promises as to when the book is going to be available. Meglátjuk, már megtanultam, hogy ne tegyek sziklaszirál, de betonozott kijelentéseket, hogy mikor lesz elérhető a könyv. And SRS Books or Bhakti Devi, although she says she's overwhelmed with the orders, but she's happy about that. Ugye a Sankalpa Kamudit az SRS Bookson lehet megrendelni, bár elég and the other book that's coming from the printer is this book. És egy másik könyv a nyomdából, az a következő könyv. I don't have anything to do about with the cover. Nincs semmi mondani valóm a borítójáról. And we call it the Outreach Book. És ezt a prédikáló vagy Outreach könyvnek hívjuk. And it's called what's it called? Yes. It's called The Swami on Life in a Faltering World. És az a címe, hogy a Swami szemével élet egy kizökkent világban. It's a great title. I didn't think of it, but it's a great title. Ezt nem én találtam ki, de nagyon jó cím. And this is from the little videos, vlogs that we do. Ez azokból a videókból, vlogokból készült, amiket csinálunk. It's a well-edited version of those videos. Ez egy editált verziója ezeknek a videóknak. And there 1, 2, 3, I don't know if there's even 3 pages, 3 page at the most, analysis or thoughts on a certain topic. És ezek maximum 3 oldalas elemzések egy bizonyos témáról, vagy gondolatok egy bizonyos témáról. And obviously they're primarily meant for non-devotees or people who are a little interested in yoga and bhakti. És természetesen ezek olyanok számára vannak, akik még nem bakták, vagy akiket kicsit érdekel a jóga, vagy a bhakti. So they also make great Christmas presents for those who you can't give a sankalpa to. Ezért ezek nagyon jó karácsonyi ajándékok azoknak, akiknek nem tudtok sankalpát adni. Okay. I'm just thinking what are the different elements that I should sort of abridge here today. Azon gondolkozom, hogy mik azok az elemek, amiket, hogy lerövidíthessem a mai leckét. I don't know how long I'm going to be able to keep standing. Nem tudom, mennyi ideig tudok majd állni. But we're going to start by singing the song of Bhaktivinoda Thakur. De azzal kezdjük, hogy elénekeljük Bhaktivinoda Thakur dalát, which describes this verse 5. Ami ezt az 5. verset írja le. Ainanda tanuja kinkaram patitamam vishame bhavam buddho kripaya tavapada pankaja stittaduli sadvisham vichintaya. I see that devotees know these verses very well. Látom, hogy a bakták jól tudják ezt a verset. Okay, so let's sing this verse. Énekeljük el ezt a verset. Cartel somebody. Anadikarama pale bodhi bhava navajale Anadikarama Tori barena deki. Let's do that again. Oh, megváltozott. I just noticed that it's a changed, different format. Okay. Megváltozott a formátum, most vettem észre. Shri Guru Anadika Rama Pale
Podiba varnava jale tori barina dekiyu paya anadikarama pale podiba varnava jale tori barina dekiyu paya vishaya hola hale divanishi jwale manakabu shukanahi vishaya hola hale divinishahiya jwale manakabu shukanahi asha pasha shata shata kleshadaya abhirata pravriti urmiratahe kela asha pasha shata shata kleshadaya abhirata kama krodha adi choy bata pade deha boy avashana hoiloa shibela kama Jnana karma tagadui more pratari aloi avasheshe pele shindu jale jnana karma Samaye bandhu tumi Krishna kripa sindhu kripa kori tolo more bale Patita koridori pada padma duli kori deho baka pivinoda shraya
Amitava Nitya Dasha Buliya Mayara Pasha Vadahoye Achidoya Moya. Sivarama Swami ki jai. Srila Prabhupada ki jai. This is Bhaktivinoda Thakur's rendering of this very wonderful verse. Ez Bhaktivinoda Thakur feldolgozása erről a csodálatos versről. Let's just read it once, responsively. Ainanda tanuja kinkaram patitamam vishame bhavam buddho kripaya tava pada pankaja stita duli sadrisham vichintaya. O my Lord Krishna, O Krishna, son of Maharaj Nanda, I am your eternal servant, but because of my own fruitive acts, I have fallen into this horrible ocean of nescience. Now please be causelessly merciful to me. Consider me a particle of dust at your lotus feet. Ó Uram, ó Krishna, Nanda Maharaj fia, örök szolgád vagyok, ám gyümölcsöző tetteim miatt a tudatlanság rettenetes óceánjába zuhantam. Most arra kérlek, add indokolatlan kegyedet, s tekints egy porszemnek lótuszlábaidnál. So Bhaktivinoda Thakur's elaboration on this in his song. Bhaktivinoda Thakur kifejti ezt ebben a dalban. He says, as a result of my selfish activities, which are without beginning, I have fallen into the ocean of material existence, and I see no means of deliverance from this great ocean of nescience. Day and night my heart burns from the vicious poison of these worldly activities, and due to this my mind never finds any real happiness. Ezt mondja, önző tetteimnek köszönhetően, melyeknek se vége, se hossza, belezuhantam az anyagi létezés óceánjába, és most nem látok kiutat a tudatlanság eme szörnyű óceánjából. Az anyagi tettek áldáz mérge éjjel-nappal marja szívemet, s elmém emiatt nem talál valódi boldogságra. Bound by hundreds and hundreds of desires like nooses around my neck, they constantly trouble me. In this ocean of nescience play the waves of ever-increasing materialistic tendency. There are also many thieves and rogues, of whom 6 are prominent: lust, anger, envy, greed, illusion, and madness. They are causing me great fear, and in this way my life is coming to an end. A vágyak százai, melyek olyanok, mint kötelek a nyakamon, folyton csak bajt és szenvedést hoznak rám. Az anyagi tettekre való egyre erősödő hajlam hullámai játszanak a tudatlanság óceánjában. Ebben a világban számtalan tolvaj és gazember él, melyek közül 6 igazán kiemelkedő. Kélyvágy, düh, irigység, mohóság, illúzió és őrület. Nagy félelemben tartanak, s így életem vége egyre közeledik. The 2 highway robbers, named speculative knowledge and fruitive activity, have cheated and misled me, and finally they have thrown me into the ocean of misery. At such a time as this, dear Krishna, you are my only friend. You are an ocean of mercy. Please be kind, and by your strength uplift me from this condition of suffering. A 2 úton álló, az elmebeli spekuláció és a gyümölcsöző tettek átvertek és félrevezettek engem, majd a szenvedés óceánjába taszítottak. Ilyenkor, kedves Krishna, te vagy az egyetlen barátom. Te a kegy óceánja vagy. Kérlek, légy kedves, s emelj ki ebből a nyomorúságos helyzetből.
Grasping hold of this fallen servant and fixing him as a particle of dust on your lotus feet, kindly give shelter to Bhakti Vinod. O most merciful Lord, I'm actually your eternal servant, but having forgotten this, I have become bound up in the snare of Maya. Ezt az elesett szolgádat Bhakti Vinodát megragadva, s lótuszlábadon egy porszemmét téve adj neki menedéket. Ó legkönyörületesebb Úr, én valójában a te örök szolgád vagyok, de mivel megfeledkeztem erről, Maja csapdába ejtett. They're wonderful verses for devotees to study at their leisure. Ezek csodálatos versek, amiket a bakták kedvükre tanulmányozhatnak. Bhaktivinoda Thakur here, as well as in his Siksastakam, really emphasizes the condition of material existence. Bhaktivinoda Thakur itt és az egész Siksastakamban igazán hangsúlyozza az anyagi létezést. The suffering that we conditioned souls put ourselves through. Az a szenvedés, amiben mi feltételekhez kötött lelkek belehelyezzük saját magunkat. Anadi, since ever. Anadi, örök idők óta. And with the idea that we are going to be happy in this world. Azzal az elképzeléssel, hogy boldogok leszünk ebben a világban. In his Bhajan Rahasya, which is an elaboration of the Siksastakam, a Bhajana Rahasjában, ami a Siksastakam kifejtése, Bhaktivinoda Thakur more approaches from the point of the spiritual evolution of a devotee who's reached this advanced stage of Krishna consciousness. Bhaktivinoda Thakur sokkal inkább annak a baktának a szempontjából írja le a fejlődést, aki elérte ennek a Krishna tudatnak ezt a fejlett szintjét. But in Siksastakam, this is the essence of this verse, is to surrender to Krishna and get out of our fallen condition. De a Siksastakam ezen versében azt hangsúlyozza, hogy a lényeg az, hogy meghódoljunk Krishnának és kikerüljünk az elesett helyzetünkből. It's something that can't be overemphasized because Maya is very clever. Ez egy olyan dolog, amit nem lehet túl hangsúlyozni, mert Maya nagyon okos. And even when we think that we're free from her influence, we may still be influenced or at least tainted by her. És még amikor azt gondoljuk, hogy mentesek vagyunk a befolyásától, még akkor is lehet, hogy a befolyása alatt vagyunk, vagy legalábbis így piszkál minket. So here Chaitanya Mahaprabhu, now I will read his two verses that he writes about this shloka. Sri Chaitanya Mahaprabhu-nak elolvassuk azt a két versét, amit erről a slókáról ír. He says, I'm your eternal servant, but I forgot your lordship. Now I have fallen into the ocean of nescience, and I have been conditioned by the external energy. Örök szolgád vagyok, ám megfeledkeztem rólad, Uram. A tudatlanság óceánjába zuhantam, s most a külső energia feltételekhez köt. Be causelessly merciful to me by giving me a place with the particles of dust at your lotus feet, so that I may engage in the service of your lordship as your eternal servant. Légy indokolatlanul kegyes hozzám, s adj helyet a lótuszlábadnál heverő porszemek mellett, hogy örök szolgádként szolgálhassalak, Uram. So you see here that there's this declaration of helplessness. Láthatjátok, hogy itt a segélytelenségét fejezi ki. A real request for shelter at the lotus feet.
Egy igazi könyörgés menedékért a lótuszlábánál. And the request for service. És könyörgés a szolgálatért. And these are all characteristic of this verse. Ezek mind jellemzik ezt a verset. And here we have the translation. És itt van a fordítás. It says, O Lord Krishna, O son of Maharaj Nanda. Ó Úr Krishna, Nanda Maharaj fia. Addressing Krishna, it's significant. Megszólítja Krishnát, ez jelentőségteljes. And he says, I'm your eternal servant. És azt mondja, örök szolgád vagyok. So we are Nitya Krishna Das, eternal servants of Krishna. Mi Nitya Krishna Das vagyunk, Krishna örök szolgái. It's a nice handwriting. But because of my own fruitive acts, I have fallen into this horrible ocean of nescience. De saját gyümölcsöző tetteim miatt beleestem a tudatlanság szörnyű óceánjába. So we're in the material world. How we got into this material world is extraordinary. Itt vagyunk az anyagi világban, és az, hogy kerültünk ide, az nagyon különleges. The fact is that we really got ourselves entangled. We're in a mess. A tény az, hogy nagyon lekötöztük magunkat, és We could have got out a long time ago. Már rég kijuthattunk volna. But we're still here. De még mindig itt vagyunk. So, but then an appeal. És aztán itt egy könyörgés. Please be causelessly merciful. Kérlek, légy indokolatlanul kegyes. Srila Prabhupada likes this word causelessly. Srila Prabhupada szereti ezt a szót, hogy indokolatlanul. Because there may not be any good reason why Krishna should be merciful. Azért, mert lehet, hogy nincsen semmi jó ok arra, hogy miért legyen Krishna kegyes. Of course, devotees who have turned to him, then the reason is that they are trying to serve him. Persze, akik hozzáfordultak, azoknak a baktáknak az oka, hogy próbálják őt szolgálni. And that appeal is that we want shelter as the dust of Krishna's lotus feet. És a kérés az az, hogy menedéket szeretnénk, mint Krishna lótuszlábának a pora. Srila Prabhupada quotes this verse a lot. Srila Prabhupada gyakran idézi ezt a verset. I'll give some of the descriptions of this verse that Prabhupada gives. Néhány leírást elolvasok, amit Srila Prabhupada mond erről a versről. When he talks about a devotee being able to preach or a devotee be able to do certain things, Srila Prabhupada, amikor arról beszél, hogy egy bakta képes prédikálni, vagy bizonyos dolgokra képes, service, spreading Krishna consciousness and so on. Szolgálat, a Krishna tudat terjesztése, stb. We're in our Christmas marathon, so distributing lots of books. Karácsonyi maraton van, szóval sok könyvet kiosztani. So Prabhupada, referring here, he quotes the verse, he says, by the grace of the dust of Krishna's lotus feet, he says, a devotee can do wonderful things unimaginable to the common man. Prabhupada egyenlővé teszi azzal, hogy Krishna lótuszlába porának a kegyéből egy bakta olyan dolgokra képes, amik elképzelhetetlenek a közönséges emberek számára. Prabhupada saying, if you want to do something, then get the dust of Krishna's lotus feet. Prabhupada azt mondja, hogy ha valamit szeretnél csinálni, akkor kapd meg Krishna lótuszlábának a porát. I haven't planned on speaking about what the dust means. Beszélek arról, hogy mit jelent a por. But very often acharyas have described that the dust of Krishna's lotus feet are the devotees who are there. De az ácsáriák gyakran leírják, hogy a Krishna lótuszlábának a pora azok a bakták, akik ott vannak. The ones who already live there, they already set up home there. Azok, akik már ott élnek, és ott van az otthonuk. So then on another time Srila Prabhupada says that when a devotee offers prayers, he says he always requests a benediction. Egy másik alkalommal Srila Prabhupada azt mondja, hogy amikor egy bakta imádkozik, akkor mindig kér valamilyen áldást. So he cites this verse. Idézi ezt a verset. As an example. Mint egy példa.
indicative Prabhupada's giving us the go-ahead that when we're praying to Krishna, don't forget to ask. És így Prabhupád jelzi nekünk, hogy amikor imádkozunk Krishnához, ne felejtsünk el kérni. But just ask for the right things. Csak a megfelelő dolgokat kérjük. And Prabhupada defines this. He says that it's the prayer of a pure devotee. És Prabhupád ezt definiálja, azt mondja, hogy ez egy tiszta bakta imája. And this is from the Bhagavatam, so in parentheses it says from a Nishkam devotee. És ez a Bhagavatamból van, úgyhogy azt mondja, hogy ez egy Nishkam bakta. Which is not the purest type of pure devotee. Ami nem a legtisztább fajta tiszta bakta. But this is a prayer of a pure devotee. De ez egy tiszta bakta imája. Then Srila Prabhupada also says that this is the standard of full surrender. Srila Prabhupada azt is mondja, hogy ez a teljes meghódolás sztenderdje. The verse tells us that yes, this is what full surrender looks like. A vers elmondja nekünk, hogy igen, ez ahogy kinéz a teljes this is how meghódolás. it's expressed. Így fejezik ki. And then Srila Prabhupada, in another reference, he says that this is a prayer that devotees say who are eager to see Krishna. Srila Prabhupada egy másik helyen azt mondja, hogy ez egy olyan ima, amit a bakták akkor mondanak, mikor nagyon mohók látni Krishnát. And on several occasions, Srila Prabhupada equates this verse, the meaning of this verse, to the meaning of the Mahamantra. És több helyen is egyelővé teszi ennek a versnek a jelentését a Mahamantra jelentésével. And so we'll project that, what Srila Prabhupada said. Kivetítjük azt, amit Srila Prabhupada mondott. Hare refers to the energy of the Lord, and Krishna and Rama refer to the Lord himself. Therefore, when we chant Hare Krishna, we are praying, O Lord, O energy of the Lord, please accept me. We have no other prayer than please accept me. Lord Chaitanya Mahaprabhu taught us that we should simply cry and pray that the Lord accept us, and then Prabhupada quotes this verse. Hare az Úr energiája, Krishna és Ráma pedig magára az Úrra vonatkozik. Ezért, amikor a Hare Krishnát énekeljük, így imádkozunk. Ó Uram energiája, kérlek fogadjatok el. Nincs más imánk, mint hogy kérlek fogadjatok el. Az Úr Chaitanya Mahaprabhu azt tanította, csak sírjunk és imádkozzunk, hogy az Úr elfogadjon bennünket. És aztán ezt a verset idézi. Prabhupada says, we have no other prayer. Prabhupada azt mondja, hogy nincs más imánk. Please accept me. Kérlek fogadj el. We may voice it with different words and so on, but ultimately that's our prayer. Please accept me. Lehet, hogy másmilyen szavakkal fogalmazzuk meg, de végső soron az az imán. Kérlek fogadj el. Whatever I am, whoever I am, with my, please accept me and make me suitable for your service. Bármi legyek, és bárhol legyek a hibáimmal együtt, kérlek fogadj el a szolgálatodba. And that's also the mood. Srila Prabhupada equates this verse with the mood of chanting Hare Krishna. És ez a hangulat is, Srila Prabhupada egyelővé teszi ezt a verset a Hare Krishna éneklésének a hangulatával. And again, there it's about please accept me. És újra itt megint azt mondja, hogy kérlek fogadj el. Okay. So we're leading into explaining the verse. These are sort of all introductions. Ez a bevezetés, mindjárt eljutunk oda, hogy elmagyarázzuk a verset. And now we're going to do a PowerPoint that you can see. This is something that I received a few days ago from my godbrother, Gopal Bhatta Prabhu. Lesz itt egy diavetítés, ezt Gopal Bhatta Prabhutól kaptam, az Isten testvéremtől pár nappal ezelőtt. This is a letter from Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Ez egy levél Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurtól. Yeah. I asked them, I said, is this one letter or many letters? Kérdeztem, hogy ez egy levél, vagy sok levél?
then I realized I actually had just quoted it in the book. It's in the book. És aztán rájöttem, hogy idéztem a könyvben, benne van a könyvben. But I'd forgotten. De elfelejtettem. But this is a letter from Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, and it really summarizes everything that we've studied to date. Ez egy levél Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurtól, és igazán összefoglal mindent, amit a mai napig tanulmányoztunk. Okay, I see that we've done a little different over here. Látom, hogy itt egy kicsit máshogy van. So, he's responding to a letter that he's received from a disciple. Ő válaszol egy levélre, amit egy tanítványától kapott. He says, I'm overjoyed to hear that your enthusiasm for chanting is increasing. As our contaminations are removed by chanting, the Lord's form, qualities, and pastimes will be revealed to us in the holy name. Nagy örömmel hallom, hogy egyre nagyobb lelkesedéssel dzsapázol. Ahogy az éneklés hatására megszabadulunk a szennyezettségtől, a Szent Névben feltárulnak számunkra az Úr formája, tulajdonságai és kettelései. There is no point in making a separate effort to artificially remember the Lord's form, qualities, and pastimes. The Lord and His name are one and the same. This will be understood clearly when the coverings in your heart are removed. Nincs értelme külön erőfeszítést tenni, hogy mesterségesen emlékezzünk az Úr formájára, tulajdonságaira és ketteléseire. Az Úr és a neve azonosak. Ezt világosan érteni fogod, amikor a szívedből kitisztul a szennyeződés. By chanting without offenses, you will personally realize that all perfections come from the holy name. A sértés nélküli dzsapázás hatására személyesen meg fogod valósítani, hogy minden tökéletesség a Szent Névből ered. Through chanting, the distinction that exists between the self and the gross and subtle bodies is gradually effaced, and one realizes one's own spiritual form. Once aware of the spiritual body, as one continues to chant, one sees the transcendental nature of the Lord's form. Az éneklésnek köszönhetően az önvaló és a durva és finom fizikai test közötti különbség fokozatosan háttérbe szorul, és az ember megvalósítja a saját lelki formáját. Amikor tudatában van a lelki testének, ahogy tovább dzsapázik, meglátja az Úr formájának természetét. Only the holy name reveals the spiritual form of the living being and then causes him to be attracted to Krishna's form. Csak is a Szent Név tárja fel az élőlény lelki formáját, majd eredményezi azt, hogy vonzódjon Krishna formájához. Only the holy name reveals the spiritual qualities of the living being and then causes him to be attracted to Krishna's qualities. Csak is a Szent Név tárja fel az élőlény lelki tulajdonságait, majd eredményezi azt, hogy vonzódjon Krishna tulajdonságaihoz. Only the holy name reveals the spiritual activities of the living being and then causes him to be attracted by Krishna's pastimes. Csak is a Szent Név tárja fel az élőlény lelki cselekedeteit, majd eredményezi azt, hogy vonzódjon Krishna ketteléseihez. By service to the holy name, we do not mean only chanting of the holy name. It also includes the other duties of the chanter. If we serve the holy name with body, mind, and soul, then the direction of service spontaneously manifests like the sun in the clear sky of the chanter's heart. A Szent Név szolgálata alatt nem csak a Szent Név éneklését értjük. Hozzátartoznak az éneklő további kötelességei is. Ha testünkkel, elménkkel és lelkünkkel szolgáljuk a Szent Nevet, akkor e szolgálat iránya spontán módon megnyilvánul, mintha a nap kelne fel az éneklő szívének tiszta egén. What is the nature of the holy name? Eventually, all these understandings spontaneously appear in the heart of one who chants the holy name. Mi a Szent Név természete? Idővel a megértések mind maguktól megjelennek a Szent Név éneklőjének szívében. The true nature of Harinam is revealed by listening to, reading, and studying the scriptures. It is unnecessary to write anything further on this subject. All these things will be revealed to you through chanting. A Harinám valódi természete a szentírások hallgatása, olvasása, tanulmányozása által tárul fel előttünk.
Szükségtelen erről a témáról többet írni. Minden meg fog nyilvánulni a számodra az éneklés hatására. I found it such a wonderful description of the very simple process. Ezt egy nagyon csodálatos leírásnak tartom erről a nagyon egyszerű folyamatról. Just chant. Csak japáz. Although interestingly you see Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur emphasizes service to the holy name. Bár érdekes módon Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a Szent Névnek nézett szolgálatot is hangsúlyozza. Preaching and so many things that we do. Prédikálást és sok másféle dolgot, amit csinálunk. And then he also emphasizes that listening to, reading and studying the scriptures. És azt is hangsúlyozza, hogy hallgassuk, olvassuk és tanulmányozzuk a szentírásokat. All this entails chanting. Ezeket mind magukba foglalja az éneklés. So, and Nam, Rupa, Guna, Lila, everything is revealed systematically, everything comes from the same place, chanting. És a Náma, Rupa, Guna, Lila minden fokozatosan megnyilvánul az éneklésből, ugyanarról a helyről. Okay, now, I just want to refresh everyone's memory a little about how the first verse actually describes the other 7 verses. Szeretném mindenkinek az emlékezetében feleleveníteni, hogy az első vers hogy írja le a többi 7 verset. Very briefly. Nagyon röviden. And Chaitodarpana Marjanam, we start off that this is Sadhu Sangha and Bhajana Kriya. A Chaitodarpana Marjanammal kezdve ez a Sadhu Sangha és a Bhajana Kriya. And that's equivalent to the second verse, Nam Namakari. És ez egyenlő a második verssel, Nem Namakari. Then Bhava Mahadavagni Nirvapanam refers to Trinadapi Sunichena. A Bhava Mahadavagni Nirvapanam a Trinadapi Sunichénára utal. And this is the stage of Nishta. És ez a Nishta szintje. Shreya Kairava, this was the last thing that we discussed. A Shreya Kairava volt az utolsó dolog, amiről beszéltünk. Which is the stage of Ruchi. Ami a Ruchi szintje. And Nadanam Najanam Nasundarim. És Nadanam Najanam Nasundarim. Now, Vidyavadhu Jivanam. Aztán itt van Vidyavadhu Jivanam. And this represents the stage of Asakti. Ez az Asakti szintjét képviseli. And that is what this verse embodies. Ainanda Tanuja. This is the stage of Asakti or attachment to Krishna. Ezt testesíti meg ez a vers, az Asakti vagy a ragaszkodás szintjét. And then the others go Anandam Buddhi Vardhanam, the stage of Bhava, and so on. És aztán az Anandam Buddhi Vardhanam, az a Bhava szintje, és a többi. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur in his Siksastakam, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a Siksastakamjában, he describes these stages with using different terminology. Különféle szóhasználattal írja le ezeket a szinteket. And then he says, after Anartha Nivriti comes 4 stages. És azt mondja, hogy az Anartha Nivriti után 4 szint következik. Nairantara, undeviating steadiness. Nairantarja, eltérüléstől mentes szilárdság. It's equivalent to Nishta. Ez a Nishtával And then Svecha Purvika, which means invocation of pastimes and spontaneous devotion. Svecha Purvika az a kettelések és a rága megidézését jelenti. Invocation means you're making some effort. Ez azt jelenti, ez a megidézés, hogy erőfeszítést and teszünk. this is Ruchi. És ez a Ruchi. And then Svarasiki. Svarasiki. Which is manifestation of lila without any effort.
Ez pedig a lila megnyilvánulása erőfeszítés nélkül. Which is asakti. Ez az asakti. And then it is Krishna prema, which means next stage is bhava. És aztán a Krishna préma, ami a következő szint, hát a bhávát jelenti. So just for everyone to remember where we're going, we are now at the stage of devotional development of asakti, of attachment to Krishna. És csak hogy emlékezzen mindenki, hogy merre tartunk, most a Krishna iránti ragaszkodás, az asakti szintjénél járunk. This is the stage of material love. Not material, but anyway, go ahead. Ez az anyagi szeretet szintje, nem anyagi, de it's not material in the sense of for a material object, it's towards Krishna. Abban az értelemben nem anyagi, hogy a tárgya nem anyagi, hanem Krishna felé irányul. But it's still not what we call fully fledged love of God. De ez még mindig nem az, amit ilyen teljesen kibontakozott Isten szeretetnek hívunk. It's the dawning, but it's not the full sun, the midday sun. Ez pirkadat, de nem a teljes déli napsütés. So it's still in the conditioned stage of Krishna consciousness. Ez még mindig a Krishna tudat feltételekhez kötött szintjén But a very van. important requisite for actually entering into the realm of love. De egy nagyon fontos előfeltétele annak, hogy beléphessünk a szeretet birodalmába. So Rupa Goswami says one has to have attachment for Krishna. Rupa Goswami mondja, hogy az embernek kell, hogy legyen ragaszkodása Krishnához. This is the stepping stage for entering into the realm of transcendence. Ez az a pont, ahonnan beléphetünk a transzcendens birodalmába. And yet at the same time we see that we're talking about full surrender, we're still talking about being freed from the contaminations of material existence. De ugyanakkor láthatjuk, hogy még mindig beszélünk a teljes meghódolásról, és arról, hogy megszabaduljunk az anyagi létezés feltételekhez kötöttségeitől. So, I'm going to, I wish these things were a little closer. I'm going to just go through some of the parts of the verse. Át fogok menni a versnek különféle részein. But I'm not going through them systematically. I'm going according to the way Bhaktivinoda Thakur and Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur presented them in their Siksastakam. De nem szisztematikusan teszem, hanem ahogy Bhaktivinoda Thakur és Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mutatta be a Siksastakamjában. So anyway, but we're still on verse 1. De még mindig az első versnél tartom. And this vidyavadhu jivanam. Ez a vidyavadhu jivanam. Because this verse then is unpacking what is actually contained in that first verse. Mert ez az 5. vers aztán kibontja, amit az első vers Or at tartalmaz. least in that phrase. Vagy legalábbis az a kifejezés. Chaitodarpana bhajanam bhavam hadavagnirvapanam shriya kairar vachandrikavranam vidya vadhu jivanam. It's the life and soul of all education. Sri Krishna Sankirtan is the life and soul of all education. De vidyavadhu jivanam, hogy a Sri Krishna Sankirtan az minden képzésnek, minden tanulmánynak az élete és lelke. And this vidya sort of harkens back to Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur's reference about the hearing, studying, reading of books. És ez a vidya, ez visszautal Bhaktisiddhanta Saraswatinak, amit olvastunk idézet, hogy olvasni, hallani és tanulni kell a könyveket. So gyana. Gyana. And then he said service, which is the vijnana. És aztán szolgálat, ami a vigyána. Real knowledge should end in service. A valódi tudás az a szolgálathoz kell, hogy vezessen. And knowledge molds the consciousness by which service is done. És a tudás az formálja a tudatot, amivel a szolgálatot végezzük.
So this is one of the contributions to our chanting, to our Nam Sankirtan, by the study of Shastra. És ez a szentírások tanulmányozása az hozzájárul az éneklésünkhöz. Is that knowledge molds our consciousness by how we're actually praying to Krishna, please accept me. Azáltal, hogy alakítja a tudatunkat, amikor Krishnához imádkozunk, hogy fogadjon el minket. And it's an imperative. The reference and the study to at least these basic books is really, that Srila Prabhupada gave us, is an imperative. És ez kötelező, tehát ezeknek az alapvető könyveknek a tanulmányozása, amiket Srila Prabhupada adott nekünk, ez kötelező. And specifically to know what does pure devotional service mean. És főleg ahhoz, hogy tudjuk, mit jelent a tiszta odaadó szolgálat. This is this week I just did 2 podcasts, but only in Hungarian, and this was about sort of different questioning the legitimacy of certain, deviant spiritual practices. És most ezen a héten csináltam 2 magyar podcastot, ami megkérdőjelezte bizonyos ilyen jóga gyakorlatoknak a hitelességét. And one of the results of spreading Krishna consciousness is there will be increasing number of deviants. És a Krishna tudat terjesztésének az egyik eredménye, hogy egyre több deviáns lesz. It's inevitable. Elkerülhetetlen. Because not everyone is going to take to pure devotional service. Mert nem mindenki fog belefogni a tiszta odaadó szolgálatba. And there's going to be Karma Mishra Bhakti, and Jnana Mishra Bhakti, and Yoga Mishra Bhakti, and so many other things. Lesz Karma Mishra Bhakti, Yoga Mishra Bhakti, Jnana Mishra Bhakti, és annyiféle más dolog. Or turn it the other way around, there will be Bhakti Mishra Yogi, Bhakti Mishra Karma, Bhakti Mishra Jnana. In other words, when they mix a little bhakti in with these other things mainly. És hogy megfordítsuk, lesz Bhakti Mishra Yoga, Bhakti Mishra Karma, Bhakti Mishra Jnana, vagyis amikor egy kis bhaktit belekevernek ezekbe a dolgokba. And for motivated people and for uneducated people, it's all one. We're all devotees. És a motivált embereknek és képzetlen embereknek ez mind egy, mi mindannyian bakták vagyunk. I'm a devotee, you're a devotee. Én is bakta vagyok, te is bakta vagyok. Krishna, you chant Hare Krishna. Én is éneklem a Hare Krishnát, te is énekled a Hare Krishnát. I believe in Krishna. Én is hiszek Krishnában. But it's knowledge of pure devotion. Vidya, badhu, jivanam. Here, vidya really means pure devotional service. De a tiszta odaadásról szóló tudás, itt a vidya igazából a tiszta odaadó szolgálatot jelenti. Just yesterday I was listening to a conversation with Srila Prabhupada, how he's talking about Manusham Sahasreshu, and he said, Yatatamapi Siddhanam, because he said, yes, and out of many thousands of devotees, only one knows Krishna in truth. És tegnap hallgattam egy beszélgetést Srila Prabhupáddal a Manushyanam Sahasreshu versről, ahol mondta, hogy igen, sok ezer ember közül csak egy ismeri igazán Krishnát. So yes, that knowledge needs to be there. Szóval igen, ezt a tudást, ezt meg kell szerezni, ennek kell lenni. And of course, that knowledge in its more general sense has another aspect. És persze ennek a tudásnak általánosabb értelmében van egy másik aspektusa. And that is the material knowledge. És ez az anyagi tudás. Material knowledge is very attractive because it's a reflection of spiritual knowledge. Az anyagi tudás nagyon vonzó, mert a lelki tudás tükörképe. Just like the material world is attractive because it's a reflection of the spiritual. Mint ahogy az anyagi világ is azért vonzó, mert a lelki világ tükröződése. Tejo viram yatra vinimayo ratra trisarga amrisha
So yes, it's a reflection, and therefore it has some of its attractive features. Igen, tehát ez egy tükröződés, és ezért rendelkezik a lelki világ bizonyos vonzó aspektusaival. And that's why we see, especially in today's world, people they're just crazy for more and more and more knowledge. És főleg a mai világban látjuk, hogy az emberek megőrülnek, hogy egyre több és több tudást szerezzenek. And it's superfluous, because neither it's necessary for real living, or at least for simple living. És persze ez fölösleges, mert nem szükséges sem ahhoz, hogy egyszerűen éljenek. And it just really entangles people in material life. És valójában csak belebonyolítja az embereket az anyagi So the életbe. difference between the two is that it's like light and shadow. Szóval a kettő közötti különbség olyan, mint a fény és az árnyék. And here, when we're Ainanda Tanuja, Kinkaram, Bisha, this ocean of poison that we're in, És itt Ainanda Tanuja Kinkaram Visa, tehát amikor ez a méreg óceán, amiben belekerültünk. this suffering that we're experiencing is all because we're so smart. Ez a szenvedés, amit tapasztalunk, ez mind azért van, mert olyan okosak vagyunk. And we think that everything has improved, but, the hospitals are full. És azt gondoljuk, hogy minden fejlődött, de a kórházak meg tele vannak. And people are more and more disturbed. És az emberek egyre zavarodottabbak. So things are not improving in terms of the standard of living. Szóval a dolgok nem fejlődnek az életszínvonal tekintetében. But here, the real relevance, I won't get into other consequences of education. Nem fogok belemenni az oktatásnak az egyéb következményeibe, de az igazi lényeg itt. I can tend to go on with that for a long time. Erről nagyon sokáig tudok beszélni. But here, the point is that avidya, or ignorance, material knowledge, itt az a pont, hogy az avidya, vagyis a tudatlanság, az anyagi tudás, has caused our entanglement. Ez okozta a lekötöttségünket. This ocean of poison and suffering. A szenvedés méreg óceánján. And as Sankirtan purifies us, then this avidya gives way to vidya. És ahogy a Sankirtan megtisztít minket, akkor ez az avidya utat enged a vidyának. And vidya begins with knowing who you are. És a vidya azzal kezdődik, hogy tudod, hogy ki vagy. Now for us, that's a really big thing. És számunkra ez egy hatalmas If dolog. we knew who we were spiritually, like that's our goal. Yes, Swarup. És hogyha tudnánk, hogy kik vagyunk lelkileg, akkor hát ez a célunk, a Swarupa. But knowing who you are, that's like the beginning of sanity. De hát azt tudni, hogy ki vagy, az a normalitás kezdete. Then you go on with doing something once you know who you are. Akkor kezdesz el igazából csinálni valamit, amikor So tudod, hogy ki vagy. This concept of coming into, sure, we know that we're spirit soul, and that was a real turning point. Szóval ez az elképzelés, amiben érkezünk, hát persze tudjuk, hogy szellemi lelkek vagyunk, és ez egy igazi fordulópont volt. Then he says, Kinkaram, now I'm a servant of Krishna. És azt mondja, hogy Kinkara, akkor most legyél Krishna szolgája. And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says, what do you look like? What are your qualities? What do you do? Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mondja, hogy nézel ki, mik a tulajdonságaid, mit csinálsz. So there's, as the chanting purifies the soul, Chaito Darpana Marjanam, this ignorance, which is really, really deep-seated, it disappears. Ahogy az éneklés megtisztítja a szívet, ez a mélyen gyökerező tudatlanság eltűnik. And the subtle and gross bodies become purified. És a durva és finom testek megtisztulnak. And it's like dawning. És ez olyan, mint a hajnal, vagy a I do over pirkadat. there because usually the sun comes up over there. Azért mutatok arra, mert általában ott jön föl a nap. Right now it's just fog. Mert most csak köd van. So we're going to just come to this a little later, this sort of proportionate development of spiritual identity.
Később vissza fogunk térni erre a lelki azonosság arányos fejlődésére. So vidya vadhu jivanam. So vadhu, as you know, means wife. Ahogy tudjátok, a vadu feleséget jelent. So therefore when we say vidya vadhu jivanam, and vidya, this knowledge, transcendental knowledge, is Krishna's Swarup Shakti. Amikor a vidya vadu jivanamról beszélünk, ez a transzcendentális tudás, ez Krishna Swarup Shaktiya. And that Swarup Shakti ultimately is personified in the form of Srimati Radharani. És ez a Swarup Shakti végső soron Srimati Radharaniban nyilvánul meg, So személyesül meg. at verse 1 we discussed that Vidya Vadhu Jivanam means that Sankirtan gives life to Srimati Radharani. Az első versben megvitattuk, hogy a Sankirtan életet ad Srimati Radharaninak. And that actually that Sankirtan is Krishna himself. És ez a Sankirtan igazából Krishna maga. Shri Krishna Sankirtan. So I just emphasized this because it's a direction that Bhaktivinoda Thakur really takes us. Ezt hangsúlyozom, mert ez az az irány, ahova Bhaktivinoda Thakur visz minket. And the bottom line is that Vidya Vadhu Jivanam. A lényeg az, hogy Vidya Vadhu Jivanam. And this verse, és ez a vers, although it doesn't explicitly say it, bár nem kifejezetten mondja, it is meant to take the chanter to Srimati Radharani. El kell, hogy vigye az éneklőt Srimati Radharanihoz. At this stage, a devotee's desire as Nitya Krishna Das manifests as being that I'm a das or a dasi of Krishna through Srimati Radharani's service. Ezen a ponton az éneklőnek az a vágya, hogy ő Nitya Krishna Das, az megnyilvánul egy konkrét dologban, hogy ő Srimati Radharani szolgálja. Generally. Általában. For the most part. Although there are certainly exceptions to this rule that we see from Chaitanya Mahaprabhu's pastimes. Persze vannak kivételek, amit látunk Chaitanya Mahaprabhu ketteléseiben. As Srila Prabhupada says, Chaitanya Charitamrita, generally the followers of Chaitanya Mahaprabhu are in the Madhurya Ras. De Srila Prabhupada mondja a Chaitanya Charitamritában, hogy általában Chaitanya Mahaprabhu követői a Madhurya Rasában vannak. So what it also means is that the proper chanting of the Hare Krishna Maha Mantra awakens attraction to Srimati Radharani at this stage of devotion. Ez azt is jelenti, hogy a Hare Krishna Maha Mantra megfelelő éneklése az odaadás ezen szintjén vonzódást ébreszt Srimati Radharani iránt. And we'll get to that a little later. És erről később még beszélünk. Okay, Bhaktivinoda Thakur says that this is a prayer of an advanced devotee. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ez egy fejlett bakta imája. He's not a fully self-realized devotee, but he's an advanced devotee. Nem egy teljesen önmegvalósított bakta, de egy fejlett bakta. We want to get here in this life. És el akarunk jutni ide ebben az Actually, életben. we want to get beyond this. We want to get to the stage of bhava. Igazából ezen túl akarunk jutni a báva szintjére. So it needs to be our focus. That's the purpose of these seminars, is to focus. Why are we chanting? Erre kell, hogy összpontosítsunk, ezeknek a szemináriumoknak a lényege, hogy megadja az összpontosítást, hogy miért éneklünk. Ultimately we're chanting in order to give the holy name to others. Végső soron azért is éneklünk, hogy odaadjuk a szent nevet másoknak. But giving the holy name to others is only going to be effective if you can show what the holy name does to you. De a szent név másoknak való átadása csak akkor lehet hatékony, hogyha meg tudod mutatni, hogy mit tesz veled a szent név. Because ultimately the proof is in the tasting. That are we really tasting those things that we're talking about?
Mert az igazi bizonyíték az az íz. Igazából megízleljük azokat a dolgokat, amiről beszélünk. And everything that's in those books that we're selling. És mindent, ami azokban a könyvekben van, amiket árusítunk. So every page Prabhupada is talking about love of Krishna. Prabhupada minden oldalon a Krishna iránti szeretetről beszél. So devotees must have a overwhelming desire for that thing. Baktákon el kell, hogy uralkodjon az a vágy, hogy ezt elérjék. Because there's a lot of things in the way. Mert nagyon sok dolog van útközben, tehát sok akadály van. Whole ocean of things in the way. Ott van egy egész óceánnyi And dolog. it's just like, if someone drops you in the middle of the ocean, you better be determined to swim. És hogyha valaki bedob téged az óceán közepére, akkor jobb, hogyha eltökélt vagy abban, hogy úszni You're not fogsz. just going to get some tide is going to take you to some beautiful island or something. Nem úgy lesz, hogy valami hullám majd oda visz téged egy gyönyörű szigetre. So, and we have our work cut out for us. És elő van már az út irányozva számunkra. So, as I mentioned earlier, Bhaktivinoda Thakur says the message of this verse Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ennek a versnek az üzenete: abandon desires for sense gratification and liberation. Add fel az érzékkielégítésre és felszabadulásra való vágyakat. Give up desire for enjoying in this world. Add fel azt a vágyat, hogy élvezni akarsz ebben a világban. In other words, and give up the idea that you're going to be happy. És add fel azt az elképzelést, hogy boldog leszel. And we're happy as devotees chanting Hare Krishna. Boldogak vagyunk, mint bakták, hogy énekeljük a Hare Krishnát. But there's some way or another that you are going to transform this world into Vaikuntha. De ne gondolt, hogy valamilyen módon majd átformálod ezt a világot Vaikuntává. Occasionally, Srila Prabhupada would say like that, and the whole world will be Vaikuntha. Néha Srila Prabhupada mondott ilyet, hogy és akkor az egész világ Vaikunta lesz. Then devotees really better up the number of books they're distributing on this marathon for that to happen. De ehhez a baktáknak igazán ki kell, tehát hogy nagyon sok könyvet kell kiosztaniuk ezen a maratonon, hogy ez megtörténjen. So anyway, but he's saying that this is the real message of the verse, which is interesting. És érdekes módon azt mondja, hogy ez ennek a versnek az igazi üzenete. So it's interesting from also the point of view that at this stage of a sakti, that there's no karma. És ez abból a nézőpontból is érdekes, hogy az aszaktinak ezen a szintjén már nincsen karma. Devotee doesn't have any karmic reaction. A baktának nincsenek karmikus visszahatásai. That was already eradicated at Nishta. Az már a Nistán eltűnt. Offenses, yes, there may be some residual things from that. A sértésekből lehet, hogy maradtak maradványok. There may be many things from that. Lehet, hogy sok minden maradt. But nonetheless, even though there's no karma, you're in the material world. De annak ellenére, hogy nincs karma, mégis az anyagi világban vagy. Prabhupada would say, as long as you're in the material world, as long as you got a material body, then there's so many inconveniences. You have to suffer. Srila Prabhupada mondta, hogy amíg az anyagi világban vagy, amíg van egy anyagi tested, addig annyi kellemetlenséggel kell szembenézned, szenvedned kell. Bhaktivinoda Thakur raises this question: is it proper for a sadhaka to discuss the miseries of material life? És Bhaktivinoda Thakur fölteszi ezt a kérdést, hogy helyes egy szadakának az anyagi lét szenvedéséről beszélni? Which we do a lot. Amit sokat csinálunk. And the reason the issue comes up is because, if a devotee keeps saying how fallen he is, how fallen he is, how fallen he is, all he's doing is meditating on his fallen condition. És ez a kérdés azért merül fel, mert hogyha egy bakta mindig mondja, hogy én ilyen elesett vagyok, ilyen elesett vagyok, ilyen elesett vagyok, akkor állandóan csak az elesett természetéről beszél. A man is saying, I'm so attached to women, and I'm so attached to women and their hair and this and that.
All you're doing is talking about that, of course, because you're just increasing the desire. És hogyha egy ember csak arról beszél, hogy annyira ragaszkodom a nőkhöz, nagyon ragaszkodom a nőkhöz, akkor igazából az lesz a vége, hogy csak nő a vágya. So one idea is that, well, generally just, turn your back to the material world and forget it and just move along. Szóval az egyik elképzelése miatt az, hogy hát csak fordíts hátat az anyagi világnak, és menj előre. But this verse is about miseries of material life. De ez a vers az anyagi lét szenvedéseiről So szól. he asks, well, is it right that a devotee should be doing this? Szóval megkérdezi, hogy megfelelő, helyes az, ha a bakták ezt teszik? And this verse, Chaitanya Mahaprabhu says yes. És ebben a versben Chaitanya Mahaprabhu azt mondja, hogy igen. Because ultimately, even if you're not as entangled as you were, mert még hogyha nem is vagy annyira lekötve, mint voltál, even if you're on your way out, még hogyha kifele tartasz is, the only way you can cross this ocean is with help. Az egyetlen módja annak, hogy átszeld ezt az óceánt, az segítséggel van. So on our own, and that's very, very obvious in this verse, on our own, it's just not possible. Teljesen nyilvánvaló ebből a versből, hogy egyedül ez nem lehetséges. So that's why this concept of mercy is very important. Ezért nagyon fontos a kegynek ez az elképzelése. And we can't compromise getting the mercy. És nem köthetünk kompromisszumot abban, hogy megkapjuk a kegyet. So we can't do something which will cut us off from Krishna's mercy. Szóval nem tehetünk olyat, ami el fog minket vágni Krishna kegyétől. And that's why offenses to the holy name are something that's emphasized, because that cuts us off from the mercy. És ezért hangsúlyozzuk a szent név elleni sértéseket, mert ez egy olyan dolog, ami elvág minket a kegytől. Okay, then you're on the ocean. Then you're on your own. You swim. És akkor ott maradunk az óceánban egyedül, és akkor ússzál. Don't wait for any boat to come and pick you up. Don't wait for Krishna to come with Garuda, like in the picture in the Gita, and lift you out. Akkor ne várj arra, hogy majd jön egy hajó, és felvesznek téged, vagy hogy jön Krishna Garudán, mint a Gítában a But when képen. Prabhupada saw that picture, he said, yes, this is how it happens. Prabhupada, amikor látta ezt a képet, azt mondta, hogy igen, így történik. Krishna comes and lifts you out. Krishna jön és kiemel téged. So it's extremely important for devotees to live in a way that they're not compromising getting Krishna's mercy. Nagyon fontos a bakták számára, hogy úgy éljenek, hogy ne kössenek kompromisszumot abban, hogy megkapják Krishna kegyét. As regards to discussing this miseries of material life, Prabhupada writes this in the 4th canto. Azzal kapcsolatban, hogy megbeszéljük az anyagi lét szenvedését, Prabhupada ezt írja a 4. énekben. He says, we should learn to despise the causes of devastation, beginning from irreligion and cheating, and then we shall be able to make advancement in a life of piety. The possibility of our attaining Krishna consciousness will be easier. Meg kell tanulnunk hátat fordítani a megsemmisülés minden okának, kezdve a vallástalansággal és a csalással, és akkor képesek leszünk arra, hogy előre lépjünk a vallásos életben. Nagyobb esélyünk lesz a Krishna tudat elérésére. Now this word despise is a heavy word. Ez a szó, ez egy nagyon It kemény means szó. hate. He says we should hate the material world. Ez azt jelenti, hogy gyűlölni, tehát gyűlölnünk kell az anyagi világot. And the different traps that tie us down to this world. És a különféle csapdákat, amik lekötnek minket ebbe a világba. He says, because once you really turn your back to this, then you can make advancement in a life of piety. Mert azt mondja, hogy amikor igazából hátat fordítottál ennek, akkor fejlődni tudsz a vallásos életben. The possibility of our attaining Krishna consciousness will be easier. De nagyobb esélyünk lesz a Krishna tudat elérésére. So Prabhupada more or less giving proportion to the degree that, you're giving up on material life,
to that degree you're going to be able to advance spiritually. Többé-kevésbé Prabhupád azt mondja, hogy amennyire feladod az anyagi életet, annyira fogsz tudni fejlődni a lelki életben. So you know that story of the wedding party who, you know, they get in the boat and they're all just moored to the dock and they never get anywhere. Mint ismeritek azt a történetet, amikor van ez a esküvő, és akkor egy hajón vannak, de ki vannak kötve, és nem jutnak sehova. So we have these material desires we don't let go, and that's what discussing material world is about, is that then we realize how horrible it is that we will let go, then we just stay in one place. Tehát, hogyha az anyagi vágyakat nem engedjük el, és ezért kell róla beszélni, hogy el tudjuk engedni, ha nem engedjük el őket, akkor csak egy helyben fogunk toporogni. So yes, it's proper to discuss the miseries of material life. Igen, tehát helyes az anyagi lét szenvedéseiről beszélni. And somehow to win Krishna's grace. És így vagy úgy, hogy elnyerjük Krishna kegyét. And that boat through which we're getting Krishna's grace is this Nam Sankirtan. És az a csónak, hogy az a hajó, ami által megkaphatjuk Krishna kegyét, az a Náma Sankirtan. So Jeev Jago Gaura Chandra Boli. So that's a wonderful song Bhaktivinoda Thakur writes. I've come just to save you, what Chaitanya says. Ebben a csodálatos dalban Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy az Úr Chaitanya így szól, azért jöttem, hogy megmentselek téged. And this is the boat. És ez a hajó. Now I don't know if you know how to row a rowboat. Nem tudom, hogy tudtok-e evezni. Who knows a rowboat? Ki tud evezni? Okay. Anyway, so yes, Samihari doesn't know. Igen, Samihari nem tudja. So once when we went rowboating, egyszer, amikor elmentünk evezni, doing I won't say what, nem mondom mi alatt, he started rowing with one side and we were going around in circles. Elkezdett egyik oldalon evezni, és körbe-körbe mentünk. Didn't know how you have to row with both hands. Nem tudta, hogy kell mind a két kézzel evezni. If you want to go in that direction. Hogyha abba az irányba akarsz menni. So yeah, you can't just row, you're just going around and round and round. You nem lehet csak úgy evezni és körbe-körbe menni. Going in the right direction, and that's how we have to chant Hare Krishna. Megfelelő irányba kell haladnunk, és így kell a Hare Krishnát is énekelnünk. Now you row it. Itt a hajó, most evez. Okay, Vishave Bhavam Buddho. Just looking at time and feeling how strong I am. Nézem, hogy mennyi az idő, és hogy mennyire érzem magam erősnek. As I mentioned, this Visha means poison. Ahogy említettem, ez a Visha mérget jelent. Now, I don't think anyone here needs to would make an argument. I say, here's a bathtub full of poison. Just sit in it. Just make sure you don't swallow any. Nem hiszem, hogy bárki vitatkozni fog, hogyha azt mondom, hogy itt van egy kád tele méreggel, csak ülj bele, csak ne nyelj belőle semmit. It's a really faithful devotee who gets in the bathtub. Ez egy nagyon hittelteli bakta, aki beleül. Because, you know, if I sit in a bathtub of poison, whether I swallow or not is not material. I'm in poison, I'm going to get poisoned. Mert hogyha beleülök egy kádnyi méregbe, akkor akár lenyelem, akár nem, ez mégiscsak méreg, és meg leszek mérgezve. So we get contaminated just by being in this world. Tehát minket már csak az is beszennyez, hogy benne vagyunk ebben a világban. Therefore we do so many purificatory activities. Ezért végzünk annyiféle tisztító tevékenységet. We want to go on the altar, when we're doing something, we always form some purificatory activity because we've gotten contaminated. Amikor az oltárra akarunk menni, vagy más tevékenységet végezni, mindig kell valamilyen tisztító szertartást végezni, mert hogy beszennyeződtünk. And even if you don't do anything, you still have to take 2-3 baths a day because just doing nothing you get contaminated. És még ha semmit nem csinálunk, akkor is meg kell fürödnünk 2-3-szor egy nap, mert a semmit tevéstől is beszennyeződünk. So, yes,
That's what this world is like. Ilyen ez a világ. What to speak of in Kali Yuga. Nem is beszélve arról, hogy a Kali Jugában. And there are waves in this ocean of poison. És vannak hullámok a méregóceánban. And we want to talk just a little about these waves. És egy kicsit akarunk beszélni ezekről a hullámokról. Lust, anger, greed, illusion, envy, madness. Kélyvágy, dű, mohóság, illúzió, irigység és őrület. And we want to become free from these. És ezektől meg akarunk szabadulni. And Thakur Bhaktivinoda in Prem Bhakti Chandrika, he describes how to actually become free from these 6 qualities. És Narottam Das Thakur a Préma Bhakti Chandrikában elmondja, hogy szabaduljunk meg ettől a 6 tulajdonságtól. Again, we see Narottam Das Thakur reflecting, emphasizing the same thing as Lord Chaitanya, is that if we really want to move forward, every trace of these things needs to be removed. Narottam Das Thakur kihangsúlyozza, hogyha fel akarunk szabadulni, akkor ennek minden egyes kis nyomától meg kell szabadulnunk. Because the nature of contamination is that it doesn't require a lot for it to actually come back. It just requires that there's just a little there. Mert a szennyezettség természete, hogy nincs hozzá szükség sokra, hogy visszajöjjön, csak egy icipici kell. So this is an advanced devotee. Ez egy fejlett bakta. But he can still fall down. És még mindig leeshet. If he's not careful to actually eradicate whatever traces of this kam, krodh, lobha, matsarya and so on are there. Hogyha nem óvatos, hogy ezeknek a káma, króda, lóba, matszarja, stb. A minden kis nyomát megtisztítsa. It will come back. Akkor vissza fog Just a little trace will come and then it will grow, grow, grow. Anyway, you know how germs and the bacteria grows. Csak egy icipici kell, és aztán tudjátok, hogy terjednek a vírusok és baktériumok. You just have a little. Who knows where this virus came from? Just one person somewhere, and it's all over the world. Csak egy icipici kell, mint itt van ez a vírus, egy valaki megkapta a világon, és most az egész világon elterjedt. So, if one leaves just a little, makes a little concession for just this material attachment, in time it can actually again take us over again. Szóval, hogyha csak egy icipicit hagyunk, akkor újra lehet rajtunk. So everyone's emphasizing, Bhaktivinoda Thakur was saying this is the main message. Because if you've done that, then the other will come. As Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says, it will come automatically. És Bhaktivinoda Thakur ezt mondja, hogy ez a fő üzenete, mert hogyha ezt megtetted, akkor úgy, ahogy Bhaktisiddhanta Saraswati mondja, a többi már automatikusan fog jönni. So if we chant without offense, then everything will come from the holy name. Hogyha sértés nélkül éneklünk, minden meg fog nyilvánulni a szent népből. Now, this Kama Krishna Kamarpane verse. Itt van ez a Kama Krishna And Narottam Das Thakur says, Kama Krishna Kamarpane Krodha Bhakta Dveshi Jane Lobha Sadhu Sange Horikata Moha Ishta Labhavine Madha Krishna Guna Gane Nijukta Kariba Yatartata. Lust, now he talks about how to overcome the different material qualities, the waves of the ocean. Most arról beszél, hogy lehetünk úrrá a különféle anyagi tulajdonságokon, az óceán hullámain. And this is what Srila Prabhupada liked to use this process, dovetail. És Srila Prabhupada szerette ezt használni, hogy dovetail. How to dovetail a tendency in a different direction. Hogy hogyan térítsünk el egy tendenciát egy másik irányba, tehát hogy lefoglalni. Lust I will engage in offering the fruits of my work to Lord Krishna. A kélyvágyat azzal foglalom le, hogy munkám gyümölcsét az Úr Krishnának ajánlom. So if we want to become free from lust, then we should give the results of our work.
Hogyha meg akarunk szabadulni a kévágytól, akkor ajánljuk fel a munkánk gyümölcsét. Best thing, give your life. A legjobb, ha az életedet adod. But if you don't give your entire life, then at least give the results of your work, give your wealth, give possessions, give time, give something. De hogyha nem tudod az egész életedet adni, akkor add a vagyonodat, a tulajdonodat, valamennyi munkádat, vagy valamit adjál. Anger I will direct towards the enemies of the devotees. A dühöt a bakták ellenségeire fogom irányítani. Which Prabhupada would give the example of Hanuman. Amire Prabhupada Hanuman példáját adja. We don't need to go burn people's houses down. Nem kell mennünk és leégetnünk az emberek házait. But rather the whole idea is to actually burn down their material attachments. Hanem az anyagi ragaszkodásokat kell felégetnünk. So, preaching. Szóval a prédikálás. And then of course those who are inimical, then we want to anyway deal with them in the appropriate way. És aztán persze, akik ellenségesek, azokkal a megfelelőképpen kell bánni. I will engage by being greedy to hear the topics of Lord Hari in the association of saintly devotees. A mohóságot úgy foglalom le, hogy mohó leszek arra, hogy az Úr Hari ketteléseit a szent bakták társaságában hallgassam. Bewilderment will be manifested because I cannot immediately attain my worshipable Lord. A zavarodottság azért nyilvánul majd meg, mert nem érhettem el azonnal imádandó Uramat. Nem érhettem el azonnal imádandó Uramat. In other words, having our goal and being anxious and confused about, but I've been doing this for so long and making such an effort, why is it not there? Szóval ott a célunk, és hát aggódnunk kell amiatt, és zavarodottnak lenni, hogy már olyan régóta csinálom, ezt miért nem értem még el. So that's a good replacement for the bewilderment of material existence. Ez egy jó kihelyettesítése annak a zavarodottságnak, amit az anyagi lét okoz. And madness will be there when I madly glorify the transcendental attributes of Lord Krishna. Az őrültség akkor jelenik majd meg, mikor őrülten dicsőítem Krishna transzcendentális tulajdonságait. Now, what's missing? És mi hiányzik? Yes, envy. Az irigység. He didn't mention envy. Nem említette az irigysséget. Now, I've read different things. Olvastam többféle dolgot. I've read things that envy is just something that's extremely difficult to deal with in this way. Olvastam olyat, hogy az irigységgel nagyon nehéz ilyen módon to dovetail. Foglalkozni, hogy lefoglaljuk. On the other hand, Bhagavatam does, which is problematic because one of the reasons we're here in the material world is because we're envious of Krishna. Ami problémás, mert az egyik oka annak, hogy itt vagyunk az anyagi világban, az az, hogy irigyek vagyunk Krishnára. So it's sort of a given. But then again, Bhagavatam says, Paramahamsa nirmatsaranam satam. És aztán a Bhagavatam meg azt mondja, Paramahamsa nirmatsaranam satam. It says that this Bhagavatam is for nirmatsara, those who are not envious. Ugye ez a Bhagavatam azoknak van, akik nirmatszarák, akik mentesek az pure devotional service is for those who are not envious. Vagyis a tiszta odadó szolgálat azoknak van, akik mentesek az irigységtől. Anyway, the basic message is that envy is a really difficult quality to shake off. A fő üzenet az, hogy az irigység egy olyan tulajdonság, amit nagyon nehéz lerázni magunkról. It's a difficult quality to dovetail. És ez egy olyan tulajdonság, amit nehéz lefoglalni. Lefoglalni, yeah. And it gives rise to the others. És ebből fog a többi létrejönni. So it's like a hydra. You cut its head off and it just grows out again. Or Ravana, you cut his head off and heads keep coming out. Úgy, mint Rávana, hogy levágod a fejét, és akkor egyre több feje nő ki. So becoming free of this envy is a real
real challenge. Megszabadulni az irítségtől az egy igazi kihívás. And Bhagavatam describes how anger and envy, they're husband and wife. És a Bhagavatam leírja, hogy az irítség és a dű az férj és feleség. And the result is kali and harsh speech. És az eredmény az kali és a durva beszéd. So you can see that as long as this envy is there, it gives birth to, well, speaking in very not very nice way, in derogatory way, and it just feeds the nature, the animosity of this Kali Yuga. Így láthatjuk, hogy amíg ott van ez az irítség, akkor ebben a durva beszédben fog megnyilvánulni, és így táplálni fogja a Kali Yugának az ellenségességét. But there's hope. De van remény. In Bhagavatam, Narada Muni says how to become free from envy. A Bhagavatamban Narada Muni elmondja, hogy hogyan szabaduljunk meg az irítségtől. He says, stopping sense gratification, one can conquer envy. Azt mondja, hogy ha az ember megszabadulhat vagy legyőzheti az irítséget, hogyha abba hagyja az érzékkielégítést. So this is sort of part of this verse, anadi, which is over in the verse, part of the word. Ebben a versben van benne ez az anádi szó. So time immemorial. Ugye a idő kezdete óta. The vision of sense, the concept of sense enjoyment and being envious, which comes first, is really hard to say. Nehéz megmondani, hogy mi jön először, az, hogy valaki irigy, vagy pedig az érzékkielégítésre való vágy. But sense gratification feeds envy. De az érzékkielégítés az táplálja az irítséget. So, same way, you just, if you have some, I don't know, you want to kill a tree. Ugyanígy, mintha meg akarsz ölni egy fát. Don't give it any water. It'll dry up. Akkor ne adj neki vizet, és akkor ki fog száradni. So this tree of sense gratification, if we stop watering it, it will. This tree of envy, if we stop watering it with sense gratification, it will dry up. Szóval az irítség fája is ki fog száradni, hogyha nem öntözzük tovább az érzékkielégítéssel. And this is why we have, for instance, our 4 regulative principles. És ezért van például a 4 szabályozó elvünk. And those are just the basic. We have other things that regulate what we do, what we see, what we speak, what we eat, and so many things. És ezek csak az alapok, vannak más dolgok, amik szabályozzák, hogy mit látunk, mit eszünk, mit teszünk. And we've got great things to replace those, but one has to be extremely careful because you want to stop sense gratification. És nagyszerű dolgokkal tudjuk ezeket helyettesíteni, de nagyon óvatosnak kell lennünk, mert abba akarjuk hagyni az érzékkielégítést. And when the accumulative effect of these 6 things, és ezeknek az összesítés hatása ennek a 6 dolognak, is called false ego. Ezt úgy hívják, hogy hamis ego. That's their effect. Ez a hatás. You don't mix them up and make false ego, but the effect on the conditioned living entity is that it establishes a false ego. Tehát nem arról van szó, hogy összekevered őket, és abból lesz a hamis ego, de az összesített hatásuk az élőlényen az a hamis. And false ego is called what? És a hamis egót hogy hívják? Ahankar. Ahankár. And ahankar means I am the doer. Ahankár azt jelenti, hogy én vagyok a cselekvő. Kara. I am the doer. Sanskrit is such a great language. Sanskrit egy olyan nagyszerű nyelv. Én vagyok a cselekvő. Brilliant language. So ahankara. But here there's a different identity. Tehát itt van egy másik azonosság. What is that? Mi itt az azonosság a versben? Huh? No, what does it say? Mit mond
A szanszkrit mit mond? What's the verse? What's the word? Mi az a szó? It's kinkara. Kinkara. Same kara as ahamkara, but now it's kinkara. Ugyanaz a kara, mint az ahankárban, de itt kinkara. And kim means, what can I do? A kim azt jelenti, hogy mit tehetek. Kim, what? Kim, mit? Kinkara, what can I do? Kinkara, mit tehetek? So one is, I'm the doer. Az egyik az, hogy én vagyok a cselekvő. And the other identity is, what can I do? És a másik azonosság pedig, hogy mit tehetek. Kinkara. Kinkara is the masculine, kinkari is the feminine. A kinkara az a hímnemű, és a kinkari pedig a nőnemű. And in that kinkara is actually what real Nitya Krishna Das, we're eternal servants of Krishna, the whole identity is there. És ebben a kinkarában benne van igazából a Nitya Krishna Das, az igazi lelki azonosság. We talked about these kama, krodha, lobha, these different individual waves. Beszéltünk ezekről a káma, kródha, lóba, ezekről az egyéni hullámokról. And mentioned that their cumulative effect is false ego. És megemlítettük, hogy ezeknek az összesített eredménye a hamis ego. And this false ego of I, whatever it is that I identify with, is connected to the concept of mine. És a hamis egónak ez az elképzelése, hogy én bármivel is azonosítsam magam, ez kapcsolódik az enyém felfogásához. Janasya mohoyam aham mameti, I and mine. Én és enyém. So mine are the attachments. Mine is the sense gratification. Enyémek a ragaszkodásaim, enyém az érzékkielégítés. And my ahankar, my identity is determined by this sense gratification. És az én azonosságom, az ahankáromat, ez az érzékkielégítés határozza meg. Okay. Are you a father? Te egy apa vagy? Why do we call you a father? Miért hívunk téged apának? Because you have a daughter. Mert van egy lányod. A daughter is an object of sense enjoyment. A lány az az érzékkielégítés tárgya. Now, not for devotees, but that's what a father is. For their children, they're a father because sense gratification has defined me. I'm a father because I have a son, I have a daughter. Nem baktáknál, de ugye erről szól az érzékkielégítés, meghatároz engem, mert hogy van egy lányom. Tehát apa vagyok, mert van egy lányom, vagy van egy fiam. And I'm a husband. Férj vagy? Vagy férj vagyok. Well, why my husband? Miért vagyok férj? Because I got a wife. Mert van egy feleségem. And I'm an engineer. Mérnök vagyok. And why am I an engineer? Miért vagyok mérnök? Because I'm attached to a certain type of work. So it's this mine that is determining this I. Mert ragaszkodom egy bizonyos fajta munkához, szóval az enyém határozza meg az ént. Who I am, I'm Hungarian because I'm attached to this country. I'm connected to this country. Szóval az, hogy ki vagyok én magyar vagyok, mert ragaszkodom ehhez az országhoz, So this ahankar is determined by our sense gratification, our attachment. Szóval az ahankárunkat, az érzékkielégítésünk, a ragaszkodásunk határozza meg. And the result of that is it envy, among other things. Eredménye többek között So az irigység. when this sense gratification stops, szóval amikor ez az érzékkielégítés abba marad, then you can start dismantling this identity. akkor le lehet bontani ezt az azonosságot. But as long as sense gratification continues, then our false identity keeps developing, a hamkar.
De amíg folytatódik az érzékkielégítés, addig a hamis azonosságunk az fejlődik, tehát az a And hangterlő. then our real spiritual identity, which we talk about, Krishna Das, it keeps being out of our reach. És az igazi azonosságunk, amiről beszélünk, hogy Krishna Das, az kívül van azon, ami So számít therefore, elérhető. devotees are very careful to accept only those things that are necessary. Ezért a bakták nagyon óvatosak, hogy csak azokat a dolgokat fogadják el, amik szükségesek. And nothing more. Live with the basics. És semmi többet, csak az alapvető dolgokkal éljenek. And why? Because everything else will start to feed my false ego. Miért? Mert minden más a hamis egómat fogja And as táplálni. my false ego increases, És ahogy a hamis egóm nő, then my chances for my kinkara, for my spiritual identity to develop decreases. akkor az esélyeim, hogy a kinkarát, az igazi lelki azonosságomat kifejleszem, az csökken. And there's a proportionate relationship. És van egy arányos kapcsolat ezek között. Here is the quote from Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Van itt egy idézet Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurtól. Very, very interesting. Nagyon érdekes. Despite what I've said, that yes, we have to make this effort to eradicate this false ego, Annak ellenére, amit mondtam, hogy erőfeszítést kell tennünk a hamis ego megszüntetésére. he says it is not within the jiva's control or nature to intensify and deepen the desire to serve Krishna's lotus feet. By surrendering to the will and mercy of Krishna, that serving mood develops. Azt mondja, hogy a Krishna lótuszlábának végzett szolgálat vágyának erősítése és elmélyítése nem áll a dzsíva irányítása alatt, és nem tartozik természetéhez. A Krishna akaratának és kegyének való meghódolás hatására fejlődik ki ez a szolgáló hangulat. I mean, we could talk a lot about this. It's a wonderful statement. Erről sokat lehetne beszélni, ez egy csodálatos kijelentés. But basically, it says that no matter how hard we try, we can't succeed without Krishna's grace. De alapvetőleg azt mondja, hogy mindegy, mennyire próbáljuk, nem lehetünk sikeresek Krishna kegye nélkül. And the way we get Krishna's grace is by surrendering to Him. És oly módon tudjuk megkapni Krishna kegyét, hogyha meghódolunk előtte. I'm reading Chaitanya Charitamrita, and Prabhupada is emphasizing so much devotees serving Lord Chaitanya's mission and getting Lord Chaitanya's mercy. Olvasom a Chaitanya Charitamritát, és Prabhupád olyan sokat hangsúlyozza, hogy a bakták szolgálják az Úr Chaitanya misszióját, és kapják meg az Úr Chaitanya kegyét. And so mercy means to actually spread Lord Chaitanya's mission, take responsibility for serving the mission of Chaitanya Mahaprabhu. És a kegy azt jelenti, hogy terjesszük az Úr Chaitanya misszióját, vállaljunk felelősséget Sri Chaitanya Mahaprabhu missziójáért. I'm looking at how to finish on time. Okay, here's an interesting question that arises. Itt van egy érdekes kérdés, ami felmerül. Why does Chaitanya Mahaprabhu consider himself a conditioned soul? Miért tekinti magát az Úr Chaitanya feltételekhez kötött léleknek? Now, he's not just saying it, he's feeling it. Nem csak úgy mondja, hanem úgy is érzi. Just like we feel it, ahogy mi érezzük, although we feel it from the point of conditioning, Lord Chaitanya's feeling conditioning, although obviously it's a little different. Persze mi a feltételekhez kötött állapotból érezzük, az Úr Chaitanya is feltételekhez kötöttnek érzi magát, de nyilvánvalóan he's really thinking, and he's placing himself in that situation. De igazából így gondolkodik, és ebbe a helyzetbe helyezi magát. So I'll give an example. Adok egy példát. Krishna is in Vrindavan as a little boy. Ott van Krishna Vrindavanban, mint egy kisfiú. And he steals butter. Vajat lop.
He doesn't just steal from his own mother, but he steals from all the Brijbasis. Nem csak az anyukájától lop vajat, hanem az összes Brijbasitól. Why? Miért? What does it mean that you're stealing when you have unlimited butter? Mit jelent az, hogy lopsz, amikor korlátlan mennyiségű vajjal Your father's got rendelkezel? 900,000 cows. Az apádnak van 900 000 tehene. You don't need anybody else's milk. Nincs szükséged senki más tejére. Why is Krishna? Krishna is Atmarama. Krishna Atmarama. He's Aptakama. Aptakama. This is all his desires are fulfilled. He's self-satisfied. He doesn't need anything. Minden vágya teljesül, és önmagában elégedett, nincs szüksége semmire. Now, why? But he's now overcome by greed. De most úrrá lett rajta a mohóság. He wants to steal. Lopni akar. He's greedy for the neighbor's milk products. Mohó a szomszédok tejtermékeire. Why? Miért? Why? Somebody, why? More tasty. More tasty the neighbor. Mert az finomabb, a szomszédé finomabb. No, because all of those Brijbasis love Krishna and they want to be able to feed him just like Mother Yashoda feeds him. Azért, mert mindazok a Brijbasik szeretik Krishnát, és ugyanúgy meg akarják etetni, mint a Yashoda mama. So the love of his devotees makes Krishna forget that all his desires are fulfilled and makes him greedy. Szóval ezeknek a baktáknak a szeretete elfelejteti Krishnával, hogy neki minden vágya teljesül, és mohóvá teszi őt. Krishna's God, he's got better things to do than play ball. Krishna Isten, van jobb dolga, mint hogy labdázzon. But he thinks he has nothing better to do than play ball when the cowherd boys want to play ball with him. De azt gondolja, hogy semmi jobb dolga nincs, mint hogy labdázzon, amikor a tehénpásztor fiúk labdázni akarnak vele. Because for them that's an act of love. Mert számukra ez a szeretetnek a kifejezése. And Krishna doesn't he doesn't need to be dancing with anybody. És Krishnának nincs szüksége arra, hogy bárkivel táncoljon. But because the gopis want to serve him by dancing with him at night, therefore he leaves everything. He leaves home. He crawls out the window. De mivel a gópik goes through the forest like some kind of thief. Mivel a gópik táncolni akarnak vele éjszaka, akkor elszökik otthonról, és az erdőbe megy, mint egy tolvaj. So he becomes greedy and lusty, and although none of these things exist in him. Mohó lesz, késóvár, pedig ezek a dolgok nem léteznek benne. So someone who doesn't need anything and doesn't want anything, all of a sudden becomes overwhelmed by all kinds of desires. Szóval egy olyan személy, akinek nincs szüksége semmire, és semmit sem akar, hirtelen mindenféle vággyal megtelik. By love. A szeretet által. And that's why Krishna is dependent on his devotees. Ezért függ Krishna a baktáitól. Because devotees cause these waves of loving exchange within Krishna. Mert a bakták a szeretetnek a szeretet viszonzásának hullámait okozzák Krishnában. So similarly, we're talking about why Lord Chaitanya thinks that he's fallen. Szóval hasonlóan arról beszélünk, hogy miért látja magát az Úr Chaitanya elesettnek. When Lord Chaitanya sees the condition of the fallen living entities. Amikor az Úr Chaitanya látja az élőlények elesett természetét, then in this case, Krishna becomes overwhelmed by love. A Krishnán úrrá lesz a szeretet. Here, Chaitanya Mahaprabhu becomes overwhelmed by compassion. Itt az Úr Chaitanyán úrrá lesz a könyörületesség. He sees, as before he saw the love and the pure devotion of the Brijbasis, here he sees the scarcity and the suffering of conditioned souls. Ahogy korábban látta a Brijbasik szeretetés és odaadását, most a feltételekhez kötött lelkek szenvedését és nélkülözését látja.
So he loses his discrimination. He forgets his unlimitedly liberated status. Elfelejti a megkülönböztető képességét, és elfelejti a he starts to think that he's one of them. És elkezdi azt gondolni, hogy ő is egy közülük. Just like Krishna starts to behave like he's just an ordinary little boy. Mint ahogy Krishna elkezd úgy viselkedni, mint egy közönséges so here kisfiú. Chaitanya Mahaprabhu behaves just like a conditioned soul. És itt az Úr Chaitanya Mahaprabhu úgy viselkedik, mint egy feltételekhez kötött lélek. So, you know, the living entities, the more they're entangled, the more they become degraded. Az élőlények minél inkább le vannak kötve, annál degradáltabbak lesznek. And the more that devotees become liberated, the greater they become. És minél inkább felszabadulnak, annál nagyszerűbbek lesznek a bakták. And conversely, the more that Krishna or Chaitanya Mahaprabhu comes into this material world, then the greatness increases. És ennek megfelelően minél inkább eljön Krishna ebbe az anyagi világba, a nagyszerűségük annál jobban kiemelkedik. Exhibiting these qualities and that are the nature of what appears to be like conditioned souls. És kimutatják ezeket a tulajdonságokat, amik olyanok, mintha a feltételekhez kötött lelkek természete. So, I just want to go to the next verse, Tatenu Kampam verse. Következő vers a Tatenu Kampá vers. I'm just moving ahead a little. Kicsit előre megyek. Mercy comes. Jön a kegy. Mercy means Krishna's Swarup Shakti. A kegy Krishna Swarup Shaktiát jelenti. This verse, I think, who knows this verse? Ki tudja ezt a verset? Yeah, good, very good. Anyway, you should learn it. It's from many angles of vision. My dear Lord, one who earnestly waits for you to bestow your causeless mercy upon him, all the while patiently suffering the reactions of his past misdeeds and offering you respectful obeisances within his heart, words, and body, is surely eligible for liberation, for it has become his rightful claim. Érdemes megtanulni. Drága Uram, aki őszintén reménykedik benne, hogy egyszer indokolatlan kegyedben részesíted, és eközben megadóan tűri a szenvedést, múltbéli bűnös tetteinek visszahatásait, szívével, szavaival és testével pedig tiszteletteljes hódolatát ajánlja neked, az kétségtelenül megérdemli, hogy felszabaduljon, mert a felszabadulás immáron jogos öröksége lett. There are different perspectives on this verse. Vannak ezzel a verssel kapcsolatban különféle nézőpontok. So very often we talk about how devotees should just tolerate the difficulties they're going through. Gyakran beszélünk arról, hogy a bakták csak tűrjék el azokat a nehézségeket, aminken keresztül mennek. But here we're approaching this from another perspective. De itt egy másik perspektívából közelítjük ezt One meg. who earnestly waits for you to bestow your causeless mercy. De azt mondja, hogy aki őszintén reménykedik benne, hogy egyszer indokolatlan kegyedben részesíted. Kripayatava pada pankaja. Kripayatava pada pankaja. When will it come? Mikor fog ez eljönni? Now, of course, we're always getting Krishna's mercy. Persze mindig kapjuk Krishna kegyét. Otherwise, we wouldn't be here. Különben nem lennénk itt. We're here because we got Krishna's mercy, and we're still here because we get Krishna's mercy. Azért vagyunk itt, mert megkaptuk Krishna kegyét, és még mindig kapjuk azt. But we're talking about a different type of mercy. De itt egy másféle kegyről beszélünk. Please accept me. Kérlek, fogadj el. In other words, make me Kinkara, tell me, what's my identity, who am I? Tegyél engem kinkarává, mondd meg, mi az azonosságom, hogy ki vagyok én. So this verse says,
wait. Ez a vers azt mondja, várj. It's coming, Jön, but you have to wait. de várnod kell. Because, he says, it's your rightful claim. Mert azt mondja, hogy ez a jogos örökséged. So it ends like that. It's become your rightful claim, but one has to earnestly wait. Tehát, hogy ez a jogos örökséged, de várni kell rá. Now in a song, Bhaktivinoda Thakur says, "Oh boy, oh brother." Egy dalban Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ó testvérem, At the end of your life, you will see Radhe Shyam in Vrindavan. életed végén látni fogod Radhe Shyamot Vrindavanban. Now you have to wait that long. Nem kell addig várni, vagy lehet, hogy addig kell It'll várni. be an individual thing. Ez egy egyéni dolog lesz. But it's just like your inheritance. És ez úgy, mint az örökséged. When do you get your inheritance? Mikor kapod meg az örökségedet? Well, when your parents pass away. Amikor a szüleid eltávoznak. So of course some people pray for that or make plans for that. Persze vannak, akik imádkoznak ezért, és But terveket szülnek. here, the inheritance is there. There's nobody's passing away. De itt ott van az örökség, senki nem távozik el. It's guaranteed. You get it. Garantált, hogy megkapod. That's why Prabhupada would say, you just chant 16 rounds, or you go back to Godhead. Ezt mondja Prabhupád, hogy énekelj 16 kört, és visszamész Istenhez. But earnestly wait, but you have to wait. De várni kell, őszintén várni. And then again, I just brought up the quote of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, same one. És aztán itt van újra Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur idézete. We have to wait because it's not within the jiva's control or nature to intensify and deepen the desire to serve Krishna's lotus feet. By surrendering to his will and mercy of Krishna, that serving mood develops. Várnunk kell, mert a Krishna lótuszlábának végzett szolgálat vágyának erősítése és elmélyítése nem áll a jiva irányítása alatt, és nem tartozik a természetéhez. A Krishna akaratának és kegyének való meghódolás hatására fejlődik ki ez a szolgáló hangulat. So we should have very good sadhana, spiritual practice and devotional attitude. Legyen nagyon jó a szadanánk, az odaadó gyakorlatunk, és legyen egy odaadó hozzáállásunk. But that only gets us so far. These two things need to be there. We need to get the mercy of the Lord, and we have to have the effort. De ez csak egy bizonyos pontig tud elvinni minket. Mind a két dolognak ott kell lenni, meg kell kapnunk az Úr kegyét, és meg kell tennünk az erőfeszítést. And that mercy will come. És ez azt jelenti, hogy jönni fog. I'm going to talk, and that mercy will come. It means that our kinkara, what my service is, who am I, that will become manifest. És ez, hogy jön a kegy, az azt jelenti, hogy a kinkara, hogy mi lesz a szolgálatom, és hogy ki vagyok én, az meg fog nyilvánulni. I'm just going to go over what I'd read many months back from, and this is from Bhaktivinoda Thakur. Most át fogunk menni azon, amit több hónappal ezelőtt olvastam Bhaktivinoda Thakurtól. Who's teaching us how to chant according to the verses of Siksastakam. Aki megtanít minket, hogy hogyan dzsapázzunk a Siksastakam versei szerint. It says, in the beginning one should perform bhajan according to the first shloka of Siksastakam for some days. Azt mondja, hogy kezdetben végezzen az ember bhajant a Siksastakam első slókája alapján néhány napig. By this practice one should become mature, as described in the second verse. Ezzel a gyakorlat által az ember éretté válik, ahogy a második vers leírja. Gradually one should concentrate on bhajan according to the third and fourth shloka. Fokozatosan koncentráljon az ember a bhajanra a harmadik és a negyedik vers szerint. According to the fifth shloka, one should accept his spiritual body, siddha deha. Aztán az ember fogadja el a lelki testét, siddha déháját az ötödik slóka alapján. So Bhaktivinoda Thakur has here said that
by this verse, at this stage of development, at the stage of asakti, a devotee accepts his siddhadeha. Szóval Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy a fejlődés ezen a szintjén, az asaktin, a bakta elfogadja a siddhadéháját. In Siksastakam, Bhaktivinoda Thakur raises this as a question. A Siksastakamban Bhaktivinoda Thakur ezt egy kérdésként teszi fel. He says, a question is, at what stage does the living entity attain his spiritual form? Ott azt mondja, hogy ez egy kérdés, hogy milyen szinten éri el az élőlény a lelki formáját. And then he says, Lord Chaitanya answers the question. És azt mondja, hogy az Úr Chaitanya válaszol a kérdésre. He says, Vidya Vadhu Jivanam. Azt mondja, hogy Vidya Vadhu Jivanam. He says, at the stage where one attains the life of all transcendental knowledge. Azon a szinten, amikor az ember eléri minden transzcendentális tudás életét. Anyway, says the stage of asakti. Szóval itt azt mondja, hogy az asakti szintjén. So when avidya has been eclipsed by vidya, amikor az avidyát felülmúlta a vidya, which means that the gross and subtle bodies have been destroyed. Ami azt jelenti, hogy lelettek rombolva a durva és finom testek. Gradually, the spiritual form is unveiled. Fokozatosan lelepleződik a lelki forma. A devotee does not realize his swarup at this stage. Ezen a ponton a bakta még nem valósítja meg a szvarúpáját. But he develops a very strong inkling and inclination. De kifejleszt egy nagyon erős hajlamot vagy vonzódást. And that swarup will manifest at the next stage, at bhava. És ez a szvarup a következő szinten, a bhávakor nyilvánul meg. And then the kinkara, the different aspects of what it means to be a servant, they gradually manifest as one develops prema. És aztán a kinkara különféle aspektusai, hogy mit jelent az, hogy szolgák vagyunk, az fokozatosan a prémában fejlődik ki. Okay, we are. Well, we are going to just go a little further. Kicsit még tovább menjünk. Not bad. So, what are the ingredients that's required for understanding this initial phase of one's spiritual identity? Mik azok a hozzávalók, amik szükségesek ahhoz, hogy megértse az ember a lelki azonosságnak ezt a bevezető fázisát? Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, offenseless chanting. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt mondta, hogy sértésektől mentes éneklés. Constant effort. Állandó erőfeszítés. Mercy of Krishna. Krishna kegye. So these three things have to be there. And that will lead to real spiritual development. Ennek a három dolognak ott kell lenni, és ez igazi lelki fejlődéshez fog vezetni. This is what we've spoken of before, Lila Yuktanam. És erről beszéltünk már korábban, Lila Yuktanam. This is the holy name that's empowered with the manifests the Lila of the Lord. Ez az a szent név, ami megnyilvánítja az Úr líláját. Now, there is there's the
I'm just sort of hesitating how I explain this briefly and go into it with clearly and briefly. Csak tétovázom, hogy hogyan magyarázzam ezt el röviden és érthetően. So devotional service at these stages of development has two different sort of paths. Az odaadó szolgálatnak ezen a ponton két különféle útja van. Jiva Goswami describes these. Jiva Goswami írja le ezeket. One is called Ajata Ruchi, and the other one is called Jata Ruchi. Az egyiket Ajata Ruchinak, a másikat Jata Ruchinak hívják. So Ruchi, that we know. Ruchi means taste. Ruchi az ízt jelent. And here it's a little more than just the taste that we talked about for chanting and hearing in the previous verse, Nadanam Najanam. És itt egy kicsit többről van szó, mint az íz, amit az éneklés és a hallás során tapasztalunk az előző versben. A Nadanam. Here taste means that one's actually awakened greed for spiritual life. Itt az íz azt jelenti, hogy igazából kifejlődött a mohóság a lelki életre. Greed for hearing about and chanting about Krishna. Mohóság arra, hogy Krishnáról halljunk és énekeljünk. And both of these devotees are really eligible as practitioners of spontaneous devotional service, Ajata Ruchi and Jata Ruchi. És mindkétféle bakta alkalmas arra, hogy a spontán odaadó szolgálatot gyakorolja, mind a Jata Ruchi, mind az Ajata Ruchi. Ajata means to birth, born. So in those whom Ruchi or real taste is born, and in those whom taste is not born. Jata azt jelenti, hogy megszületett. Tehát azok, akikben az igazi íz megszületett, és azok, akikben még nem. Because here, I mean, we're going on. We have 3 more verses. We're going on and we're reading and talking about certain topics, and we may not necessarily have a real taste for them. Mert itt vagyunk ennél a versnél, még van hátra 3 vers, hallunk bizonyos témákról, és lehet, hogy nincs rá igazi ízünk. But we have interest in them. De érdekel minket. We know that actually they're an essential part of our spiritual development. Tudjuk, hogy igazából a lelki fejlődésünk nélkülözhetetlen And részei. we want to pursue the steps that lead towards them. És meg akarjuk tenni azokat a lépéseket, amik hozzájuk vezetnek. So I just brought this up because the question becomes, well, is this relevant to me? És ezt azért hoztam fel, mert felmerülhet a kérdés, hogy hát vonatkozik ez Okay, rám. I'm not here. What's to speak of Ajata Ruchi? I'm not Ajata Sakti. Itt vagy, én nem vagyok ezen a szinten, akkor miért beszéljünk a Jata Ruchiról, meg a Jata So, but Jiva Goswami describes in his Sandarbha that no, a devotee should continue chanting and he should cultivate the same practices of devotional service. De Jiva Goswami leírja a szandarbáiban, hogy a bakta folytassa az éneklést, és folytassa az odaadó gyakorlatokat ugyanúgy. And I'm just I'm making this brief, although it in itself is a more detailed topic. Most ezt lerövidítem, de pedig ez önmagában is egy részletes And téma. I'll just give you the example so you know what each one represents, what Ajata Ruchi is and what Jata Ruchi is. És csak mondok példákat, hogy tudjátok, hogy melyik mit képvisel, az Ajata Ruchi és a Jata Ruchi. You know this verse, Sat Krishna Nama Rupa Charitadi Sitapya Vidya. The holy name, character, pastimes and activities of Krishna. This is anyway, Upadeshamrita 7. Ismeritek ezt a verset. And the holy name, character, pastimes and activities of Krishna are all transcendently sweet like sugar candy, although the tongue of one afflicted by the jaundice of avidya cannot taste anything sweet.
It is wonderful that simply by carefully chanting the sweet names every day, a natural relish awakens in his tongue, and his disease is gradually destroyed at the root. Egy pillanat, bocsánat. It's in the, I don't have it in my notes. I just went from the book. Krisna szent neve, jelleme, kettelései és cselekedetei mind transzcendentálisan édesek, akár a kandis cukor. Akit az avidja, tudatlanság, sárgasága fertőzött meg, annak nyelve nem érez semmi édeset, mégis milyen csodálatos, hogy csupán ezen édes nevek mindennapos figyelmes éneklésével természetes íz élet fel a nyelvén, és betegsége fokozatosan gyökerestül megsemmisül. The tongue of one afflicted by the jaundice of avidya, it is ajata ruchi. Annak a nyelve, akit a tudatlanság sárgasága fertőzött meg, ez az ajata ruchi. The taste is lacking, Rupa Goswami says. Azt mondja Rupa Goswami, hogy hiányzik az íz. For the name, character, pastimes, activities, we don't have a real greed or an interest for those. A név, a tulajdonságok, a kettelések és a cselekedetek felé nincs egy igazi ízünk ezekre. But careful chanting. De a gondos éneklés. And then what happens with careful chanting? És mi történik a figyelmes éneklés által? And then you go to the next verse. A következő vers mondja el. So, tannama rupa charitadi sukirtinanu smrityo kramena. And there, Rupa Goswami says, the essence of all advice is that one should utilize one's full time, 24 hours a day, in nicely chanting and remembering the Lord's divine name, transcendental form, qualities, and eternal pastimes, thereby gradually engaging one's tongue and mind. In this way one should reside in Braj, Goloka, Vrindavan, and serve Krishna under the guidance of devotees. One should follow in the footsteps of the Lord's beloved devotees who are deeply attached to his devotional service. Minden útmutatás lényege az, hogy az embernek minden idejét, egész napját arra kell fordítania, hogy az Úr isteni nevét énekelje, hogy dicsőítse és tartsa emlékezetében transzcendentális alakját, tulajdonságait és örök ketteléseit, és hogy nyelvét és elméjét mind jobban és jobban elfoglalja a tevékenységekkel. Ezen az úton haladva lakjon mindig Brajában, Goloka Vrindában, Dámban, és a bakták vezetésével szolgálja Krisnát. Kövesse az Úr szeretett baktáinak nyomdokait, akik mélységesen ragaszkodnak az ő odaadó szolgálatához. So you can see Rupa Goswami is telling us, yes, chant and hear about qualities, names, pastimes, etc., even if the disease is there, and at a certain point then the disease will go and one can chant 24 hours a day. És itt látjátok, hogy Rupa Goswami azt mondja, hogy halljunk továbbra is a Krishna jellemzőiről, tulajdonságairól, formájáról, cselekedeteiről, még akkor is, ha még mindig betegek vagyunk, és egy idő után majd elmúlik a betegség, és 24 órán keresztül tudunk dzsapázni. So there's this transition that takes place, and now we've already mentioned it a couple of times, a proportional transition between the spiritualization of the ego and the destruction of the false ego. Tehát van egy ilyen arányos átmenet az egónak a lelkivé válása és a hamis ego megszűnése között. I'm not going to go through them for the purpose of time, but false ego is proportionately destroyed as true ego is developed and vice versa. A hamis ego az arányosan megszűnik, ahogy a valódi ego kialakul, és ez fordítva is igaz. Bhakti parishanubhava virakti nanyatrasya. In the explanation of this verse, Vishwanath Chakravarti Thakur explains at length how the transcendental aspect of even the body becomes prominent with the development of bhakti.
Ennek a versnek a magyarázatában Visvanath Chakravarti Thakur elmagyarázza, hogy a bakta testének transzcendentális aspektusain hogyan lesznek egyre prominensebbek a bhakti fejlődésével. So, you know, when there's two competing things are at a certain point, it starts to become obvious that one of them is overcoming the other, becomes prominent over the other. Amikor egy versengésről van szó, egy bizonyos ponton nyilvánvalóvá válik, hogy az egyik jelentőség teljesebb lesz a másikhoz képest. Just like men pull rope. Mint ahogy kötelet húznak a férfiak. Boys play the pulling on either side. Ugye a fiúk játszanak. So everyone's pulling really hard. Mindenki nagyon erősen húzza. At a certain point, it starts going in one of the directions. De eljön az a pont, amikor egyik irányba elindul. And it starts to become clear. We're going this way. Világos lesz, hogy erre megyünk. So similarly here, Ainanda Tanuja, it becomes clear. We are going this way. We are going towards the Swarup. Hasonlóan itt világossá válik, hogy erre megyünk a Swarup irányába. And that dawning or that appearance of that Swarup starts to become becomes prominent. És a Swarupnak ez a hajnala, ez nagyon láthatóvá válik. As a dawning, but not with any real clarity. Úgy, mint egy hajnal, nem egy valódi világossággal. I mentioned Ainanda Tanuja. Now we're coming to the beginning. Említettem ezt, hogy Ainanda Tanuja, most az elejére megyünk. I'm just sort of following the way that Bhaktivinoda Thakur was presenting the different parts. Követem azt, ahogy Bhaktivinoda Thakur mutatta be a különféle részeket. Lord Chaitanya says, Kinkaram, he says, make me a servant of your lotus feet, but he's not specific. Ez Úr Chaitanya azt mondja, hogy Kinkara, tégy a lótuszlábat szolgájává, de nem specifikus. In subsequent verses he is, but here he's not. Itt a következő versekben már az lesz, de itt nem. So indication is that even if a devotee starts to become clear that Krishna consciousness is taking him to a spiritual identity, he keeps it to himself. Ez azt jelzi, hogy ha egy baktának kezd világossá válni a lelki azonossága, akkor is megtartja magának. So apana bhajanakata nakahibo yatatata. So the Vaishnav system is that one does not speak of those things, especially when it's in such an embryonic stage. A Vaisnava rendszer az, hogy az ember nem beszél ezekről a dolgokról, főleg amikor még ilyen magzati formában vannak. It's like when, a woman becomes pregnant. Mint amikor egy nő terhes lesz. I've got a baby. Lesz egy babám. Okay, but just hang on, because it's going to take 9 months before it's really a baby. Jó, de várj egy picit, mert még 9 hónap, mire egy igazi baba lesz belőle. So it's like that. You may know that you're pregnant, but it's a different thing to give birth. Tehát ugyanígy lehet, hogy tudod, hogy várandós vagy, de azért az más, mint So megszülni. you may start knowing that yes, this wonderful thing is developing, but it takes a while before it actually takes birth. Tehát lehet, hogy te tudod, hogy ez a csodálatos dolog fejlődik, de eltart egy darabig, mire igazából megszületik. But what's clear about Kinkara? De ami világos a Kinkarával kapcsolatban, is Ainanda Tanuja. It's clear that this is in Vrindavan. We're talking about the son of Nanda Maharaj. Ami világos, hogy ez Vrindavanban van, Nanda Maharaj fiáról beszélünk, Ainanda Tanuja. Not praying to Vasudev, is not praying to Lord Shankarshan, is not praying to any other form of Krishna. This is to Krishna in Vrindavan.
Nem imádkozik Vasudevhoz, Sankarsanhoz, vagy Krishna bármilyen más formájához, hanem Krishnához imádkozik Vrindávonban. And it's very interesting, this idea of tanuja. És ez a tanuja, ez egy érdekes elképzelés. This is similar to how, Krishna becomes greedy. Ez hasonló ahhoz, hogy mint ahogy Krishna mohó lesz. Tanuja means born from the body. Tanuja azt jelenti, hogy valakinek a testéből született. Is Krishna born from anybody's body? Krishna valakinek a testéből születik? I mean, we're all spirit soul. Persze mindannyian szellemi lelkek vagyunk. But we come about by the combination of two bodies. De mi két test kombinációjából jövünk létre. Does Krishna come about by the combination of two bodies? Krishna is két test egyesüléséből jön létre. So Bhagavatam describes that really nicely. Prabhupada describes at length. A Bhagavatam nagyon szépen leírja, és Prabhupád hosszasan írja le. He doesn't. Hogy nem. He appeared in Nanda Maharaj's heart. Nanda Maharaj szívében jelent meg. Or appeared in Vasudev's heart, and from Vasudev's heart he entered into Devaki's heart. No, Vasudev's heart's here too. Excuse me. Anyway, it had to go from one place to the other. A Vasudev szívéből Devaki szívébe került. Appeared in Vasudev's heart, and from Vasudev's heart it went to Devaki's heart. Vasudev szívéből Devaki szívébe került. But they're not thinking about God. De nem gondolnak Istenre. Same thing with Nanda Maharaj. They're wanting to have a child, and they're actually approaching middle age. Ugyanígy volt Nanda Maharajjal, szerettek volna egy gyereket, és már ilyen középkorúak voltak. So after observing Ekadasi and Dwadasi and so on, Nanda Maharaj, he said, I had this dream, and I dreamt this little boy entered, and I saw this little boy who was playing. I actually saw a boy and a girl. És miután követték az Ekadasit és a Dwadasit, akkor Nanda Maharaj mondta, hogy egy álmom volt, amiben egy kisfiú és egy kislány játszott. And the boy was hiding behind the girl. És a kisfiú a lány mögött bújt el. The girl isn't Radharani, the girl's Yogamaya. Ez a lány, ez nem Radharani, hanem Yogamaya. And and then Yashoda said, yes, I had the same dream, that he entered into my heart. És Yashoda mondta, hogy én ugyanezt álmodtam, és belépett a szívembe. But still, they think they're living entities, conditioned in the material world. De mégis azt gondolják, hogy ők élőlények, akik a feltételekhez vannak kötve az anyagi világban. So still, although actually Krishna doesn't really appear from the body of Nanda Maharaj, because of their love for him and their need, then Krishna becomes appeared, and it just appears just like that. Szóval annak ellenére, hogy Krishna nem igazán Nanda Maharaj testéből jelenik meg, az iránta érzett szeretetük és miatt, akkor mégis megjelenik. I'm just trying to remember something that Jiva Goswami said, but I can't fully remember. Anyway, they, because of their strong love for him, because they have an eternal love for him. Az erős szeretetük miatt, mivel örök szeretetet éreznek iránta. So he needs them. Ezért neki szüksége van rájuk. He thinks of them. This is my begotten son. És ő pedig így gondolkozik, hogy ez az én nemzet. Those are the words of the Bhagavatam. This child is born from me. Ez a Bhagavatam szavai, hogy ez a fiú tőlem született. And because of that strong desire, therefore just like Krishna reciprocates with the cowherd boys to play ball, so then he appears like that. És emiatt az erős vágy miatt, ugyanúgy, ahogy Krishna viszonoz a tehénpásztor fiúkkal és labdázik velük, akkor így megjelenik. So, because his devotees need him, he needs them.
Mivel a baktáknak szükségük van rá, ő neki szüksége van rájuk. So, Lord Chaitanya is like saying, Ainanda Tanuja Kinkaram. He says, he says, we have, the devotee now here has attachment. So he really needs Krishna. Itt egy baktának van ragaszkodása, és igazából szüksége van Krishnára. And so he's actually requesting Krishna to reciprocate. És igazából kéri Krishnát, hogy viszonozzon. Need him. Please accept me. Szüksége van rá, kérlek fogadj el. Okay, I'm just going to now summarize very briefly, because you've been very patient. We're really going over time. Most röviden összefoglalom, nagyon türelmesek voltatok, kicsit túlléptünk már az időn. Vidyavadhu Jivanam, we pointed out that Nam Sankirtan awakens the service desire for Srimati Radharani. A Vidyavadhu Jivanam, a Náma Sankirtan felébreszti a Srimati Radharani szolgálatának a vágyát. This is the awakening of this Swarup Shakti. Ez a Swarup Shakti felébredése. And it becomes a natural consequence of a devotee who's progressing to this stage of devotional service. És ez egy természetes következménye lesz tehát egy baktának, aki erre a szintre jutott az odaadó As Srila szolgálatban. Prabhupada said, those who are followers of Chaitanya Mahaprabhu. Ahogy Srila Prabhupada mondta, azok, akik Chaitanya Mahaprabhu követői. And following means those who read Srimad Bhagavatam and Chaitanya Charitamrita and Krishna book and so on. És a követő az azt jelenti, hogy azok, akik olvassák a Srimad Bhagavatamot, a Chaitanya Charitamritát, stb. So, in his Bhajan Rahasya, on this verse, Bhaktivinoda Thakur goes through a lot of things, which I'm just summarizing. A Bhajan Rahasjájában Bhaktivinoda Thakur sok mindent mond erről a versről, amit csak összefoglalok. Of how the hope or the desire to serve Krishna through Radha now awakens. Arról, hogy hogyan ébred fel az a vágy, hogy Krishnát Rádán keresztül szolgáljuk. So, please keep all of this in the framework of that letter of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Kérlek, mindezt tartsátok annak a levélnek a keretében, amit Bhaktisiddhanta Saraswati And the essence there olvastunk. was, you just have to chant the right way and everything opens up. És ott a lényeg az volt, hogy csak a megfelelő módon kell énekelni, és akkor minden kinyílik. And it's like that. It's like the opening of a flower. És ez tényleg olyan, úgy történik, mint ahogy kinyílik egy Water virág. it, give it sunshine, and it just opens. Öntözzed, adjál neki napfényt, és kinyílik. So chanting works like that, and it says you chant without offense, you do service, and you also hear and read. Az éneklés így működik, hogy énekelj sértés nélkül, végezz szolgálatot, és hallj és olvas. Harinama eva kevalam. And everything will come in time. És akkor minden el fog jönni idővel. You have to patiently wait. De türelmesen kell várni. Now, that hope to serve Krishna through Srimati Radharani awakens in the way of this particular verse. Az a remény, hogy Srimati Radharanit szolgálhassuk, felébred, tehát ahogy ez a vers mondja. Anaradha Radha. Is that the translation? There it is. Okay. So this is Das Goswami's verse. Anaradha Radha Padamboja Renu Manashritya Vrindatavim Tat Padankam Asambhasa Tad Bhava Gambira Chitan Kutashyamo Sindora Sash Yavagaha. How is it possible to immerse oneself in the ocean of Shama Ras, love for Krishna, or the Madhurya Ras, without worshipping the dust of the lotus feet of Srimati Radharani, or without taking shelter of Vrindavan, which is decorated with her footprints, or without serving her devotees,
whose grave hearts are always absorbed in love for her. Das Goswami azt mondja, anélkül, hogy az ember imádná Sírádá lótuszlábának porát, anélkül, hogy menedéket keresne Vrindávannál, amit Síráda lábnyomai díszítenek, és anélkül, hogy tisztelettel köszöntenénk azokat a nagy lelkeket, akiknek a szíve teli van az iránta érzett mély szeretettel, hogyan is lehetne belemerülni az Úr Krisnával tapasztalható rassza nektár óceánjába, Sjáma rasszába. So we've spoken about the idea that devotee were Krishna Das. A devotee has a mood for a particular service. Beszéltünk arról az elképzelésről, hogy a bakta Krishna Das van egy bizonyos hangulata egy szolgálatra, egy konkrét szolgálatra. And this is enriched as you progress through the stages of devotion. És ez gazdagodik, ahogy fejlődsz az odaadás szintjein keresztül. So the hope to serve Srimati Radharani is not going to serve Radharani like a sannyasi. Szóval a Srimati Radharanit nem fogom egy szanyásziként szolgálni. So how does that take place? Of course, here we're doing that, we're rendering that service in so many ways. Persze itt megtesszük ezt, itt szolgáljuk őt sokféle módon. But we're talking about not in this material world or in the unmanifest realm. De most arról beszélünk, amikor nem az anyagi világban vagyunk, hanem a megnyilvánulatlan birodalomban. So then it becomes natural that when we talk about this svarup, this sort of awakening of this svarup, it also becomes the awakening of the desire to serve like a gopi. Akkor természetes, hogy amikor a svarup felébredéséről beszélünk, akkor ez úgy ébred fel, hogy felébred a vágy, hogy egy gópiként szolgáljunk. And those servants, they have a certain type of mood. És ezeknek a szolgáknak egy bizonyos fajta hangulata van. What's the mood? It's just like if you want to get to know a family, well, you know, what are they like? That means we know what's their mood. Mi a hangulat? Mint hogyha meg akarsz ismerni egy családot, akkor meg akarod tudni, hogy milyenek ők, más szóval mi a hangulatuk. You know, are they partying till 5 o'clock in the morning, or you know, do they get up for Mangalartik and or get up before Mangalartik and worship the deities? Ők hajnal 5-ig buliznak, vagy pedig fölkelnek Mangalára, vagy még Mangala árati előtt, és imádják a murtikat. And one aspect of that mood, which devotees are well acquainted with, is that it's a unwedded mood. És ennek a hangulatnak az egyik aspektusa, amit a bakták ismernek, hogy ez egy házasságon kívüli hangulat. It's not a swakiya mood, but it's a parakiya mood. Ez nem egy swakiya hangulat, hanem egy parakiya hangulat. There's always controversy that this parakiya, this is only something that happens in the material world, it's not in the spiritual world. Mindig van egy ilyen ellentmondás, hogy ez a parakiya, ez csak az anyagi világban történik-e, vagy a lelki világban is. And then there were even devotees in Jiva Goswami's time said that this whole parakiya doesn't really exist. Krishna is always married to the gopis. És aztán még Jiva Goswami idejében is voltak olyan bakták, akik azt mondták, hogy hát ez az egész parakiya nem is létezik, Krishna mindig is a férje a gópiknak. But that's obviously not what Srila Prabhupada taught us. De ez nyilvánvalóan nem az, amit Srila Prabhupada tanított nekünk. Our acharyas. Vagy amit az ácsárjái tanítottak. And the another aspect of this sort of realized identity is that my shelter is when I'm Krishna Das, then it means that actually I'm sheltered Gopi Bhartu Padakamayor Dasa Das Anudas, that we're actually under Radha, to be under Krishna. És ennek a megvalósított azonosságnak egy másik aspektusa, hogy igazából mi tehát hogy Krishnát Rádán keresztül szolgáljuk. Now there are those who are in the mood of cowherd boys and they're under Balaram. És ott vannak azok, akik tehénpásztor fiúk, és akkor ők Balaram or those who are in the parental mood and they're under Mother Yashoda. Aztán akik szülői hangulatban vannak, akkor ők Yashoda mama és Nanda Maharaj alatt vannak. But as we're going along this line, this is what
awakens at the stage of a sakti for the, say, majority of practitioners. De ahogy korábban mondtuk, az aszakti szintjén a gyakorlók többsége számára ez az, ami megnyilvánul. And the identity, besides being that of a gopi and in this unwedded mood in Radharani's protection, is a particular type of gopi. És azon belül, hogy egy gópi lesz a bakta Radharani védelme alatt, egy bizonyos gópi lesz. I'm just trying to think of a word that Prabhupada used once. Subservant, Prabhupada used, but we use the word maidservant. Mi a szolgáló lányt használjuk. Prabhupada ezt a... And so then Bhaktivinoda Thakur quotes another verse. He's quoting many verses here. I'm just citing some, and this is not on the board now. Bhaktivinoda Thakur idéz egy másik verset, sok verset idéz, de néhányat. And this sort of summarizes what I've just said. After giving up the pride of falsely identifying the material body with the self, by the mercy of Krishna, I reside in Braj as a gopi, as Radharani's maidservant. I always take pleasure serving Radha and Krishna in their parakiya rasa pastimes. Ez összefoglalja azt, amit most mondtam. Miután feladtam az abból származó büszkeséget, hogy az anyagi testet az önvalóval azonosítottam, Krishna kegyéből Brajában lakom majd, mint egy gópi. Simati Radharani szolgáló lányaként örökké boldogan szolgálom majd Rádát és Krishnát parakiya rasa ketteléseikben. Now, obviously, this is sort of an inclination that's part intellectual, part spiritual, part realized. Ez egy hajlam, ami részlegesen intellektuális, részlegesen pedig megvalósított. But if you want that child to take birth, you have to be willing to sacrifice everything. De hogyha azt akarod, hogy ez a gyermek megszülessen, akkor hajlandónak kell lenned mindent feláldozni. One is still in a vulnerable condition. Az egyik, és ez egy nagyon ilyen sérülékeny helyzet. So remember, this is still not a transcendental stage. Ez még mindig nem egy transzcendentális Very szint. advanced, but not transcendental. Nagyon fejlett, de nem transzcendentális. So one therefore has to both practice Krishna consciousness nicely. Ezért az embernek nagyon szépen kell gyakorolni a Krishna tudatot. And be praying to Krishna, please accept me. És imádkozni Krishnához, hogy kérlek fogadj el. As we're chanting Hare Krishna. Amikor énekeljük a Hare Krishnát. And a devotee's conception becomes very, it starts to become very fixed. Before we called it Krishnadas. És a bakta elképzelése az nagyon szilárd lesz. Korábban Krishnadasnak hívtuk ezt. We're servants of Krishna. Now, Krishnadas has another expression. It's called Radhadasya. That I'm actually the servant of Radha. Hogy én Krishna szolgája vagyok, de most a Krishnadasnak lesz egy másik kifejezés, ez pedig a Radhadasya, hogy én Radha szolgája vagyok. And that doesn't mean that Krishna is excluded. Ez nem azt jelenti, hogy Krishna ki lesz zárva. Krishna is not excluded at all, but it's dasa das anudas. Krishna nincs kizárva, de dasa das anudas. It's just like we're worshipping Srila Prabhupada, we're not excluding Radha Shyam. Ugyanúgy, mint hogy amikor Srila Prabhupádot imádjuk, nem zárjuk ki Radha Shyamot. That's the whole line of our parampara. It's transparent. Ez a paramparánynak a vonala, hogy átlátszó. But at the same time, in terms of lila, it has sort of its own unique features. De lila szempontjából megvannak a saját egyéni jellemzői. And there's much more of that to be heard or to be said, but not now. Erről sokkal többet lehetne hallani vagy mondani, de nem most. So with one thinking that yes, having this mood of Radhadasya, és úgy, hogy az ember azt gondolja, hogy megvan ez a hangulat, a then Radhadasya,
chants the Sankirtan of Krishna's name. We haven't changed the mantra now. És ezzel a hangulattal énekeli Krishna neveinek a szankirtanját, nem változtattuk meg a mantrát. The mantra is the same. There's crystallizing as to what kinkaram means. A mantra ugyanaz, de kikristályosodik, hogy mit jelent a kinkaram. Now we've gone from this horrible identity of being a Hungarian to becoming a gopi. Eljutottunk ebből a szörnyű azonosságból, hogy egy magyar vagyok, odáig, hogy egy gópi vagyok. Or English, or American, vagy or angol, vagy amerikai, vagy bármi. So it's a real transition. Ez egy igazi átváltozás. And it's not easy. És nem könnyű. And you have to be brave. Shukadeva Goswami says you have to be brave. Bátornak kell lenned. Shukadeva Goswami azt mondja, hogy bátornak kell lenned. As brave as someone is, I don't know, yogis going off to the jungle, living all alone with nothing, snakes and tigers. You have to be braver for this. This is an inner journey, and there's a high price to pay. Ahogy a jogik bátrak, hogy elmennek a dzsungelbe, ahol tigrisek vannak, ugyanúgy ez egy belső utazás, de bátornak kell lenni, mert magas árat kell fizetni érte. And we'll close with the last verse. És Dhyayantam. Az utolsó verssel fogjuk befejezni. So, Bhaktivinoda Thakur quotes Radharasa Shuddhanidhi, says, Dhyayantam sikkipichamaulimanisham tannama sankirtayam nityam tach charanambujam paricharam tanmatravaryam japam Sri Radha padasyam eva param vishtam riddhadharayan karhishyam tad anugrahena paramadbhutanuragotsava. By always remembering Krishna, who wears a peacock feather in his mukut, by performing Sankirtan and engaging in the service of his lotus feet, by chanting the best of mantras, and by remembering the most cherished service of the lotus feet of Radha within my heart, when will I relish the most amazing festival of attachment to Radha? Mindig a fején pávatollat viselő Krisnára emlékezem, mindig neveit éneklem, szankirtanát végezve, mindig Krishna lótuszlábait szolgálom, a legkiválóbb mantrát dzsapázom, miközben a szívemben a Ráda lótuszlábának legkívánatosabb szolgálatára való vágyat dédelgetem. Mikor fogom megízlelni ezáltal a Ráda lótuszlábai iránti ragaszkodás csodálatos fesztiválját? So, that's the Sankirtan of Krishna's holy names. Ez Krishna szent neveinek a szankirtanája. Srimati Radharani and Krishna are always together, they're inseparable. Srimati Radharani és Krishna mindig együtt vannak, ők elválaszthatatlanok. And this is the Krishna Das, the concept of Krishna Das that Lord Chaitanya came to give. És ez a Krishna Dasnak az a megértése, amit az Úr Chaitanya jött, hogy odaadjon. To be a servant of Krishna, that was already there. Lord Chaitanya didn't need to come for that. Az, hogy Krishna szolgái vagyunk, az már korábban is jelen volt, amiatt nem kellett volna eljönni az Úr Chaitanyának. So when we read Acharya's books, they always keep pointing in this direction. Amikor olvassuk az ácsárják könyveit, mindig ebbe az irányba mutatnak. Very, very explicitly. Nagyon kifejezett módon. And it's something that we should be aware of, we should know. We have a map, we know where we want to go. És ez egy olyan dolog, amivel tisztában kell lennünk, amit tudnunk kell. Van egy térképünk, hogy merre menjünk. Doesn't matter how close or far away from your destination, you still need the map. Mindegy, hogy milyen közel vagy messze vagy a célodtól, még mindig szükséged van egy térképre. Until you're there, you're not there. Amíg nem érkeztél oda, addig nem vagy ott. When you're there, you can throw the map away, then you don't need it. Amikor odaértél, akkor eldobhatod a térképet, már nincs rá szükséged. Everything becomes manifest, as Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur explained. Minden megnyilvánul, ahogy Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur elmagyarázta. So, here he is saying, this is the development of chanting, always remembering Krishna, who's wearing a crown,
as we're chanting, doing Sankirtan, as we're engaging in service, as we're chanting our Diksha mantra, and but at the same time, remembering service to Srimati Radharani. És itt, ahogy itt mondja, hogy mindig a koronát viselő Krisnára emlékezem, mindig éneklem az ő neveit, mindig szolgálom a lótuszlábát, éneklem a Diksha mantrámat, és így vágyok Radharani lótuszlábának a szolgálatára. Hare Krishna, thank you very much for being so attentive. Hare Krishna, köszönöm, hogy ilyen figyelmesek voltatok. And remember, next week we won't continue, so it'll be 2 weeks, which makes it the 12th. Emlékezzetek, hogy jövő héten nem folytatjuk, hanem 2 hét múlva, ami 12-e lesz. No, 13th. 13-a. 13th. Hare Krishna. Jai Srila Prabhupada ki jai, Shri Shivada Shama Sundar ki jai, Shri Chaitanya Mahaprabhu ki jai, Jai Nitai Gaur Premanandi. Jai. And well, at least welcome back to our Siksastakam seminars. Legalábbis örömmel fogadunk újra itt ezen a Siksastakam szemináriumon. My apologies to devotees for this sort of extensive break. Elnézést kérek a baktáktól, hogy ilyen hosszú szünetet tartottunk. When was the last one? Yeah. End of November was our last seminar, so that was more or less 6 weeks ago. November végén volt az utolsó előadás, és ez körülbelül 6 hete volt. I mean, some people could sit here. Some Matajis could sit here. Makes it a little more interactive for me. Otherwise, still. Matajik néhányan ide ülhetnének. Especially English-speaking people. Főleg akik értenek angolul. Of course, it doesn't really matter. Just don't sit in front of that. And we are on class number 16. És most a 16. előadásnál tartunk. Right after sort of getting over the virus, I did that one class, but then anyway, I needed a little more time to sort of recuperate. Miután túl lettem a víruson, akkor tartottam egy leckét, de aztán egy kicsit több időre volt szükség ahhoz, hogy felépüljek. And so my head, the clouds in my head disperse a little. Hogy a fejemben lévő felhők egy kicsit szétoszoljanak. And I hope that everyone's taking care of themselves. Remélem, hogy mindenki vigyáz magára. Yesterday I was speaking to Gopal Bhatta Prabhu. Tegnap beszéltem Gopal Bhatta Prabhuval. And of course, invariably we spoke about the virus. És persze elkerülhetetlen volt, hogy beszéljünk a vírusról. But interestingly, he told me that devotees are 2.5 more times prone to getting the virus. De azt mondta, hogy a bakták 2,5-szer jobban hajlamosak elkapni a vírust. That seems to be the statistics. Úgy tűnik, hogy ez a statisztika. I was wondering, well, there's some kind of special susceptible breed that devotees get virus easier. Kérdeztem, hogy mi van, egyfajta sajátos légzésük, hogy a bakták jobban elkapják a vírust. So he said, yeah, they're more careless than other people. Mondta, hogy igen, kevésbé viselnek gondot, ezért van ez. On average, devotees don't take it so seriously. Nem olyan elővigyázatosak, és általában nem veszik olyan komolyan. Just like one devotee, whose name I won't mention. Mint egy bakta, akinek a nevét nem fogom említeni. Emailed me this morning to tell me what an extraordinary mercy it was that he sort of, I don't know if I should actually be saying, I may get some officials in trouble here, not devotees, but officials. Kaptam ezt az e-mailt ma reggel, amiben egy bakta írta nekem, hogy milyen rendkívüli kegy volt, és hát
Nem biztos, hogy kellene mondanom, mert itt a hivatalos szervek által bajba kerülhetünk. Anyway, make a long story short, it was about how he got around having to go into any kind of quarantine, having come into from somewhere else, from another country, flown in. Az volt a lényege, hogy nem kellett karanténba kerülnie, miután berepült valahonnan máshonnan. Oh, great, Guru Maharaj, here I come. Guru Maharaj, jövök. I said, forget it, you're not coming anywhere around me right now. Mondtam, hogy felejtsd el, nekem nem fogsz a közelembe jönni most. Yeah, it may be that devotees are more careless. Tehát mondhatjuk azt, hogy a bakták kevésbé elővigyázatosak. So, devotees, please be careful. Úgyhogy bakták, kérlek, legyetek óvatosak. Let me just start off this morning with a little anecdote. Hadd kezdjem a ma reggelt egy kis anekdotával. And I was listening to 1966 class, Srila Prabhupada. Hallgattam Srila Prabhupádtól egy 1966-os leckét. Yeah. And but anyway, Srila Prabhupada's talking about from Patram Pushpam verse. Srila Prabhupád a Patram Pushpam versről beszél. And of course Krishna says, Ashnami prayatatmana, that if you offer me some food, then I'll eat it. És persze Krishna mondja, hogy ha felajánlsz nekem valamilyen ételt, én megeszem azt. So then Prabhupada started speaking about a certain organization. És akkor Prabhupád egy bizonyos szervezetről kezdett beszélni. Called Arya Samaj. Amit úgy neveznek, hogy Arya Samaj. Prabhupada said this Indian, he said they only exist in order to undermine Vedic scripture. Prabhupád mondta, hogy indiaiak csak azért léteznek, hogy aláássák a védikus szentírásokat. So Prabhupada said, I was talking to one of these people and he asked me, Swamiji, do you really think God eats? És akkor az egyikkel beszélgettem, mondja Prabhupád, és megkérdezte, hogy tényleg azt gondolod, hogy Isten eszik? So, in other words, he was thinking, who in the world would think that God eats? Vagyis hát ez volt a feltételezés, hogy ki gondolná azt a világon, hogy Isten eszik. So, Srila Prabhupada quoted the verse and he said, well, yes, Krishna is saying. És akkor Srila Prabhupada idézte ezt a verset, és akkor mondta, hogy hát ezt Krishna mondja. So then Prabhupada starts to get worked up. Akkor Prabhupada kezdte felhúzni magát. And he said, so Krishna says, Ashrami, I eat. Krishna mondja, hogy én eszem. He said, so I'm a third class man, you're a third class man, ordinary person. So who am I going to accept? Én egy harmadosztályú ember vagyok, te egy harmadosztályú ember vagy, közönséges emberek vagyunk, kitől fogja elfogadni? Do I accept, if God tells me he eats, do I accept God or a loafer like you? Kit fogadok el, hogyha Isten azt mondja, hogy ő eszik, akkor őt fogadom el, vagy egy ilyen loafer. Egy ilyen haszontalan személyt, mint amilyen te vagy. Yeah. Anyway, I thought it's a great word. Prabhupada has these good Victorian words. Prabhupada szeret ilyen viktoriánus kori szavakat használni. It's a loafer in Hungarian. Mint ez a loafer, amire... Léhűtő. Léhűtő. Huh? Szuper. Léhűtő. Léhűtő. Lézengő. I'm going to listen to God or a loafer like you. Istenre hallgatok, vagy egy olyan léhűtőre, mint te vagy? Okay. Just a couple of quick announcements. Néhány rövid bejelentés. Thank you for those who are ordering Sankalpa Kaumudi. Köszönet azoknak, akik megrendelik a Sankalpa Kaumudit. They continue to be in stock despite sort of rumors to the contrary. Még mindig van belőle raktáron, annak ellenére, hogy a pletyka azt mondja, hogy nincs. Yesterday, Indra Swami Maharaj sent me a picture where he was on page 650. Tegnap Indra Maharaj küldött nekem egy képet, ahol látszott, hogy a 650. oldalnál tart. So aside from getting the books, he also reads them. Hát amellett, hogy megveszi a könyveket, ő el is olvassa. And there it is. Itt van.
And then there's what we call the Swami book. És aztán van a Swami könyv, amit így nevezünk. And that's the next book, the Swami book. And this is not specifically geared for devotee audience. És ez nem kifejezetten bakta közönségnek szól, but it's for a larger audience. hanem a széles közönségnek. Although devotees seem to enjoy these little videos. Bár úgy tűnik, hogy a bakták is élvezik ezeket a rövid videókat. So these are really reformatted versions of the video scripts. Ezek igazából a videó szövegeinek a szerkesztett változatai. And you see over there Sivarama Swami who and you can get these also at info and books. Is it there? Anyway, the information is there. You can get them from Bhakti Devi. Tehát látjátok az információt, hogy milyen e-mail címről honnan lehet megrendelni, illetve Bhakti Devi-től. And yes, for persons who inquired, discount is available for larger quantities. És igen, hogyha valaki kérdezni, akkor hogyha nagy mennyiségben vásároltok, akkor lehet kedvezményt kapni. If you want to know what a larger quantity is, contact Bhakti Devi. Ha tudni akarjátok, hogy mit jelent a nagyobb mennyiség, akkor lépjetek kapcsolatba Bhakti Devivel. Okay, and then just a quick rundown of Nitya Sevas over the last 5 weeks. Aztán csak röviden a Nitya Séváról az elmúlt 5 hétben. This is quite interesting because we got a lot of repeat. That means repeat that they're going on from one to the other Nitya Seva. Ez érdekes, mert sokan vannak azok, akik már nem az első Nitya Szévájukat fizetik, hanem egy következőt. Ablakotot kinyitjuk. Keshva Priya Devi is started her second. Keshva Priya Devi elkezdte a másodikat. And Raseshwar Mahadev finished his payment. És Raseshwar Mahadev befejezte a fizetést. So from down under in Australia. És lentről Ausztráliából. Now, Dharmatma and Radha Shalini, they are husband and wife. Dharmatma és Radha Shalini, ők férfeleség. They have one Nitya Seva. Each of them has one Nitya Seva. Mindkettőjüknek van egy-egy Nitya Szévája. They have a Nitya Seva between them. Van egy közös Nitya Szévája. And they just started the new one. És most kezdtek el még egyet. So if you're good at math, that's 1, 2, 3, 4. És ha jók vagytok matekból, akkor ez 1, 2, 3, 4. And Barshi András, he's a new donor who started in December. És Barshi András, ő egy új támogató, aki most kezdte el decemberben. But the prize to date, now I need to find someone like Dharmishta Mohan, gentleman on the street who wanted to win the prize of the day. És most a nyeremény, és mint ahogy Dharmishta és Mohan megtalálták azt az embert, aki a napnak a hőse. In other words, the hero of the day means who's the person who buys the most books and gives the biggest donation. A nap hőse az az, aki a legtöbb könyvet veszi, és aki a legnagyobb adományt adja. So you're really in the heavenly planets where people are competing for that. És igazából a mennyei bolygókon vagy, hogyha ezért versenyeznek emberek. So, but now we've got Fekete Balázs, who completed in full his 5th payment. Itt van Fekete Balázs, aki az 5. Nitya Széváját Nitya Seva, excuse me. 5. Nitya Széváját fejezte be. In other words, he just paid his 5th Nitya Seva. And then his friend, who he encouraged, Vaida Árpád, he also made a payment. És az ő barátja, akit ő bátorított, Vaida Árpád, ő is befizetett egyet. So it's going on. Thank you for those who are participating. We're in a new year. And when were we going to finish this, Mo? This year or next year? We plan to march originally the 21st, but that we discussed 23rd. What did he say? 23rd. Originally plan was 21, but Yeah. 23 was done. Originally, our optimistic plan was to complete all of Nitya Sevas this year. Tehát folytatódik, továbbra is részt lehet venni. Az volt az eredeti tervünk, hogy idén a végére érünk, hogy befejeződik.
We're a little short of that. Még egy kicsit kell arra várni. Unless some new heroes come in and start shooting for 6 nitya sevas. Ha csak nem jönnek az új hősök, és 6 nitya sévát akarnak vállalni. Yes, we will give you one of these medallions that the soldiers Fogunk adni egy ilyen kitüntetést. Okay, so now getting back to Siksastakam. Visszatérve a Siksastakához. And let's start off by singing the song that you're seeing. És kezdjük azzal, hogy elénekeljük a dalt, amit láttok. And you know, if this is the regular class, then you can expect that it'll go till around 9:30. Hogyha ez egy szokásos lecke, akkor lehet, hogy 9:30-ig tart. So don't get sleepy. Ne álmosodjatok el. Or if you get sleepy, then stand up. Vagy ha elálmosodtok, álljatok fel. Or go out. Vagy menjetek ki. You can have your choice. Ez a választás, tehát hogy hosszabb lecke lesz. Yeah. So, it is látta? Nem, neki van lap. Okay. So everyone can see. And we got 2 different tunes here. So we're going to switch from one. Verse 1 is in the tune of Guru Vandana, and then 2 to 7 is of Gaur Arti. Tehát majd dallamot fogunk váltani, az első verszak az a Guru Vandana dallam, a további pedig a Gaur Artié. Aparada Palimam alábbi. Aparada Palimam Chitabelo Vajrashama. Hey, nézzük Hoye Hari Ravanama Uchakori.
Stamba Abhivarvara Vivarna Sharire Harao Bhugyana Nama Samashraye Sarobu Vilabo Hamara Piyai Chedine Goe Bhakti Modamati Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Ezt fogja mindig zavarni. Köszönöm. And here's the translation. És ez a fordítás. Hát nem fogjuk fordítani, majd hangosan arra. Nincs csendet, tehát nincs. Van nekik. Magyarul. Oh.
O Lord, Hari, as a result of my offenses incurred in previous lifetimes, my heart has become hard as a thunderbolt and feels no change upon chanting your holy name. Drop of divine ecstasy, and thereby save my life. When will an incessant stream of tears flow, dripping and dripping from my eyes at the singing of your holy name? When will a faltering voice, choked with emotion, arise in my throat? And when will words garbled due to ecstasy come from my mouth? When will my body be filled with ecstatic rapture? And when will there be perspiration, trembling, and a stunned sensation again and again? When out of divine ecstasy will all consciousness be lost in my pale and discolored body? And when will I hold on to my very life under the shelter of your holy name? This sweeping Bhakti Vinod, who is devoid of all good intelligence, sobs, O Lord, how will such a day ever be mine? Jai Srila Thakur Bhakti Vinod ki jai. Azok a gumi, amire rakjuk a harmónium alatt, azt valaki idehozza, hogy azon tudjak állni. We're going to be studying verse 6. A 6. verset fogjuk tanulni. And what if I look around? I'd say probably a lot of devotees really, it's a little above their heads. Ha így körülnézek, akkor azt gondolom, hogy sokaknak ez egy kicsit magas szintű téma. But that's all right. We should hear anyway. De nem baj, ettől függetlenül hallgassátok. And és avval mit csinálsz? Nem. Ragd ezt egyik oldalra, és azt a másik oldalra, és akkor tudok mozdulni. Thank you. Anyway, it's part of Siksastakam. Ez része a Siksastakának. The subject of this particular verse is quite advanced. Ennek a versnek a témája elég emelkedett. We're going to be talking about Bhava Bhakti. A Bhava Bhaktiról lesz szó. There's a good chance that I won't be able to finish it this week. It may have to continue next week. Jó eséllyel nem fogom tudni befejezni ezen a héten, hanem folytatni fogjuk a jövő héten. And even though in one sense we may not be qualified in terms of learning or Krishna consciousness. És lehet, hogyha a tanultságunk tekintetében, vagy a Krishna tudatunk tekintetében nem vagyunk képesítettek. Nonetheless, it's extremely important to know what Krishna consciousness is about. Mégis nagyon fontos tudni, hogy miről szól a Krishna tudat. And where we're actually going. És hogy hova tartunk. And ultimately this is where we're meant to be going. És ez igazából az, ahova mennünk kell. And probably everyone noticed is that you don't go somewhere just by wanting to go there. You have to actually do the particular actions that correspond to getting there. És valószínűleg mindenki észrevette, hogy nem jutunk el valahova pusztán attól, hogy akarunk oda menni, hanem kell lépéseket is tenni. So, first question, who knows all of Siksastakam? Első kérdés, hogy ki az, aki tudja az egész Siksastakát? Okay, pretty good, but not everybody. Elég jó, de nem mindenki. So, this isn't the Bhagavad Gita or the Bhagavatam, this is only 8 verses. Ez nem a Bhagavad Gita vagy a Bhagavatam, ez csak 8 verszak. So, you're living here in Lord Chaitanya's house, so at least the 8 things that he wrote down we should know. Itt éltek Úr Chaitanya házában, legalább azt a 8 dolgot, amit ő írt, azt tudják. And let's just chant this verse. És akkor énekeljük el ezt a verset. Nainam galada shrudha. Wait, we do it responsibly. Nainam galada shrudharaya.
Varanam gadgada rudhaya gira. Pulakir nichitam vapukada. Tavanama grahane bhavishyati. I knew one Vaishnav who used to say, Tavanama grahane kim bhavishyati. Ismertem egy Vaishnavát, aki ezt az utolsó sort úgy szokta mondani, hogy Tavanama grahane kim bhavishyati. My dear Lord, when will my eyes be beautified by filling with tears that constantly glide down as I chant your holy name? When will my voice falter and all the hairs on my body stand erect in transcendental happiness as I chant your holy name? Drága Uram, mikor díszítik már szememet örökké hulló könnyeim, amint szent nevedet éneklem? Mikor csuklik el a hangom, és mikor járja át egész testemet borzongás a transzcendentális boldogságtól szent neved éneklése közben? Om Gyanatimrandasya Gyananjana Salakaya Chakshurun Militam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. I'm not going to go through all the verses that have led us to this point. Nem fogok átmenni a verseken, amelyek eljuttattak minket ehhez a ponthoz. I take it the devotees have been sort of more or less following the seminars. Úgy veszem, hogy a bakták követik a szemináriumot. They are taking increasingly more and more time. Egyre több időre van szükség hozzájuk. This preparing for this verse took over 20 hours. Több mint 20 órát készültem erre az előadásra. And of course I don't write anything, this is just notes. És persze nem írok semmit, csak jegyzeteim vannak. So, but we are here sort of at the juncture of practice and the beginning of perfection. Most itt a gyakorlás és a tökéletesség kezdetének a találkozásánál vagyunk. And the previous verse, where Chaitanya Mahaprabhu in verse 5, Ainanda Tanuja, he's praying. És az előző versben az Úr Chaitanya imádkozott. That was a description as well as a prayer for attachment to Krishna. A Krishna iránti ragaszkodásról volt a leírás, és az ima érte. And Chaitanya Mahaprabhu concluded that prayer. És Chaitanya Mahaprabhu befejezte azt az imát. Saying, be causelessly merciful to me by giving me a place with the particles of the dust at your lotus feet, so that I may engage in the service of your lordship as your eternal servant. Azt mondva, hogy légy indokolatlanul kegyes hozzám, s adj helyet a lótuszlábadnál heverő porcemek mellett, hogy örök szolgáltként szolgálhassalak, Uram. Once this attachment really matures, a devotee's natural inclination is towards ecstatic devotion. Amikor ez a ragaszkodás megérik, akkor a bakta természetesen hajlamos lesz erre a spontán odaadásra. And remember here the setting is Chaitanya Mahaprabhu in the Gambhira with his two close associates. És ne felejtsétek el, hogy itt a Gambhirában van az Úr Chaitanya a két bensőséges társával. And the natural inclination of devotional service is that a devotee is never satisfied. És az odaadó szolgálatban a természetes hajlam az, hogy egy bakta sohasem elégedett. A devotee is never satisfied with his service. He's never satisfied, or he always wants more and more of the tastes of devotion. Sosem elégedett a szolgálatával, és mindig több és több ízt akar az odaadásból. That is the nature of Krishna consciousness, and it increases the more one advances. Ez a Krishna tudat természete, és egyre fokozódik, ahogy az ember fejlődik. So
that is what we should be experiencing. Ezt kellene tapasztalnunk. Is that we should be getting more and more eager for advancing in spiritual life as we move forward. Hogy egyre lelkesebbek vagyunk arra, hogy fejlődjünk a lelki életben, hogy haladunk előre. So, preceding this verse, then Kaviraj Goswami writes, Tehát ezelőtt a vers előtt Kaviraj Goswami azt írja, he says, natural humility and eagerness awoke in Lord Chaitanya Mahaprabhu. He prayed to Krishna to be able to chant the Maha Mantra in ecstatic love. Az Úr Sri Chaitanya Mahaprabhuban ekkor felszínre tört a természetes alázat és heves vágy. Krishnához fohászkodott, hogy extatikus szeretettel énekelhesse a Maha Mantrát. Now, practically from the time that we walk into Krishna consciousness, which may, not even mean walking into the temple, Gyakorlatilag attól a pillanattól kezdve, hogy kapcsolatba kerülünk a Krishna tudattal, ami nem is feltétlenül azt jelenti, hogy belépünk a templomba. we know and talk about love of God. Tudjuk és beszélünk az Isten szeretetről. And so it's natural that a devotee becomes eager for it. Tehát természetes, hogy a bakta vágyni fog rá. Especially the longer you wait for something, the more eager you naturally. Főleg minél többet vársz valamire, annál inkább lelkes leszel elérni azt. So here, Lord Chaitanya is saying, yes, this is actually natural. Tehát itt az Úr Chaitanya azt mondja, hogy ez igazából természetes. And there were two qualities here, humility and eagerness. És így két tulajdonságot említ, az alázatot és a heves vágyat. Humility, I spoke a real lot about. Az alázatról nagyon sokat beszéltem. So that I won't go into. But eagerness is something that we're going to need to keep in focus today. Most ezt nem fogom ismételni, de ez a heves vágy, ez egy dolog, amire ma koncentrálni fogunk. And particularly, let me conclude our talk with that. És főleg ezzel fogjuk zárni a leckét. Because it's important. Mert fontos. You have to want it. Akarnod kell. It doesn't come if you don't want it. Nem jön, ha nem akarod. Now, nothing in the material field comes unless people want it. Az anyagi világban sem érsz el semmit, hogyha nem akarod. So what to speak of something that's even greater value, which is something spiritual. Nem beszélve egy még értékesebb dologról, ami lelki. But obviously, it's not something that you can just force either. De nyilvánvalóan ez nem egy olyan dolog, amit lehet erőltetni. And remember, when we talk about Krishna, we're talking about a person. És emlékezzetek rá, hogy amikor Krishnáról beszélünk, akkor egy személyről beszélünk. So people generally don't make themselves available to you unless you're interested in them. Az emberek általában nem állnak a rendelkezésedre, ha te nem érdeklődsz irántuk. And the more interest you show in them, the more they reciprocate. És minél inkább érdeklődsz te, ők annál inkább viszonoznak. Now, Chaitanya Mahaprabhu and Bhaktivinoda Thakur in this song describe Bhava Bhakti from a very external perspective. Chaitanya Mahaprabhu és Bhaktivinoda Thakur ebben a dalban egy nagyon külsődleges szemszögből beszélnek a Bhava Bhaktiról. And he's praying for the external symptoms, the ecstatic symptoms of Bhava. És a bávának a külsődleges szimptomáinak a megnyilvánulásáért imádkozik. Which are not necessarily the defining symptoms. Amelyek nem kifejezetten a meghatározó szimptomák. Aludni fogsz. And then after speaking this verse, és miután elmondja ezt a verset, then just how eager you have to be. Akkor arról beszél, hogy mennyire hevesnek kell lennie ennek And a then vágynak. we can also sort of measure how important is Krishna consciousness to me. És ezen tudjuk mérni, hogy mennyire fontos számunkra a Krishna tudat. Without love of Godhead, my life is useless. Azt mondja, hogy Isten szeretet nélkül az életem haszontalan. Therefore, I pray that you accept me as your servant and give me the salary of ecstatic love of God. Azért imádkozom hát, hogy fogadj el szolgádnak, és fizetségként add meg nekem az extatikus Isten szeretetet. Now this is a sort of a aspirational frame of mind. Ez egy ilyen vágyakozó elmeállapot. Without love of Godhead, my life is useless.
Isten szeretet nélkül az életem haszontalan. So the question is it? Is that the way we think? Így gondoljuk? Or are the other things of this material world sort of suitable compensation if we're not getting this? Vagy úgy vagyunk vele, hogy hát vannak dolgok itt az anyagi világban, ami kompenzálni tudják, hogyha ezt nem tudjuk So megkapni. it's a very useless is a very strong word. Ez a haszontalan, ez egy nagyon erős szó. So it's not worth anything. My life isn't worth anything unless I have love of God. Az életemnek semmi értéke, hogyha nincs meg nekem az Isten szeretet. Then the other sentence is also important, but we'll get to that later. És a másik mondat is fontos, de erre majd később visszatérünk. Now, ugye ezt vetítjük? Miért nem látom? Vagy lehet, hogy én rossz verzió van itt nekem. Ti rajta vagytok? Tudjátok, hogy mit fogunk vetíteni? Okay, you're going to have to remind me because something happened to those lines. Oh, wait, maybe they're... Anyhow. Okay, just a little reminder for everybody. Egy kis emlékeztető mindenkinek. So in the left column we have verse 1. A baloldali oszlopban látjátok az első verset. In the right column we have the verses up to now. A jobb oldaliban pedig azokat a verseket, amiket eddig vettünk. Minus verse 1. Az elsőn kívül. Because the verse 1 is in the left column. Mert az első az a baloldali oszlopban van. And in between we have the corresponding stages of advancement. Középen pedig a fejlődés ahhoz tartozó szintjeit találjuk. That Vaishnavas attain by chanting Hare Krishna. Amit a Vaisnavák elérnek a Hare Krishna éneklésével. Parambhajate Shri Krishna Sankirtanam. This is about chanting Hare Krishna. Ez a Hare Krishna énekléséről szól. So chanting Hare Krishna isn't something that we measure just by a number, 16 rounds. A Hare Krishna éneklése nem egy olyan dolog, amit csak egy számmal mérünk, hogy 16 kör gyapázunk. So, 16 rounds is just sort of establishes a certain quota. A 16 kör, ez a szám, ez csak egy kvótát határoz meg. But what is the result? De mi az eredmény? So it's like eating. Olyan, mint az evés. To be healthy, you should eat 3 times a day. Ahhoz, hogy egészséges legyél, ahhoz naponta 3-szor kell enned. What are you eating? De mit teszel? So are you eating junk food or are you eating very healthy? Szemetet eszel, vagy nagyon egészségesen eszel? And obviously, it doesn't matter if you eat junk food 3 times a day, you're still going to get sick. Hiába eszel naponta 3-szor szemetet, még mindig beteg leszel. So the middle column should be indicative that we're getting somewhere. We're moving up that ladder of sadhana and ultimately prema bhakti. A középső oszlopnak jeleznie kell, hogy haladunk előre a szádhana során, és végül elérjük a prema bhaktit. So the sadhusanga bhajana kriya is embodied in the verse 2. Tehát a sadhusanga bhajana kriya a második versben jelenik meg. And that's obvious that faith or shraddha is already there. És nyilvánvaló, hogy a hit már ott van. And that's expressed by Parambhajate Shri Krishna Sankirtana. És ezt fejezi ki ez a sor. And once one is somewhat situated in regulated chanting, then one comes to the stage of steadiness, which is shown in the third verse. Amikor valaki rendszeresen dzsapázik, akkor eléri a szilárd szintet, amit látjuk a harmadik versben. And mature, surrender, offenseless chanting
means that Krishna's internal potency starts to manifest some of its qualities. És az érett meghódolás, a sértés nélküli dzsapázásra jön, amikor Krishna elkezdi megnyilvánítani bizonyos tulajdonságai. And the quality of spiritual life is a real taste for it. És a lelki életnek a minőségében ott lesz az igazi íz. Or real enjoying the relish of tasting different aspects of devotion. Élvezhetjük azt, hogy meg tudjuk ízlelni az odaadás a különböző aspektusai. And then ultimately attachment to Krishna. És végül ott van a ragaszkodás Krishna iránt. We're all attached to Krishna to one degree or another. Mindannyian ragaszkodunk Krishnához valamilyen mértékben. This is now strong attachment to Itt most Krishna, erős ragaszkodásról van szó. where it outweighs attachment, any other kind of attachment. Ami erőteljesebb, mint bármilyen más ragaszkodásunk. So, and now we are here. És most itt tartunk. Now we're at this verse, which in the first verse, Anandam Buddhi Vardhanam. Ennél a versnél tartunk, ami az első versben ez az Ánandám Buddhi Vardhanam. So, and of course here in this verse, this is the stage of Bhava Bhakti. És persze itt ez a vers, ez a Bhava Bhakti szintje. So Lord Chaitanya is praying to experience some of the ecstatic transformations that take place when one chants Hare Krishna. Az Úr Chaitanya imádkozik, hogy megtapasztalja ezeket a külsődleges transformációkat, ezeket a változásokat a testén, a Hare Krishna éneklése közben. We have spoken about Bhava Bas, Beszéltünk már a Bhava Abászról, right? Somewhere I spoke about it. Here, huh? In other words, spiritual experiences that we all have in mostly chanting Hare Krishna, lelki tapasztalataink vannak a Hare Krishna éneklése közben, or serving the holy name, vagy a szennév szolgálatos folyamán, but they're transitory. de ezek átmenetiek. They come, they go. Jönnek és mennek. So, and they're really the shadow of the real thing. És az árnyéka az igazi dolognak. Because while we're conditioned souls, we're living in the shadow of the material energy. Mert ameddig feltételekhez kötött lelkek vagyunk, addig az anyagi energia árnyékában élünk. Well, here Lord Chaitanya is praying for the real thing. De itt az Úr Chaitanya az igazi dologért imádkozik. And even then, the real thing is not the full thing. És még ez az igazi dolog sem a teljes dolog. Anyway, we'll talk more about that. Just like at nighttime you can turn on the light. Erről fogunk többet beszélni, de ez olyan, mint hogy este fel tudod kapcsolni a villanyt. But it's not the real thing. The real thing is when the sun starts to rise. De nem ez az igazi dolog. Az igazi dolog az, amikor elkezd felkelni a nap. That's real light. Az az igazi fény. But dawn is not the full light. De a hajnal az még nem a teljes fény. This is the dawning. Ez itt a hajnal. This is the dawning of real spiritual life. Ez a valódi lelki élet hajnala. And you can't get it any other way. És nem lehet sehogy máshogy megkapni. You can't get it by any non-devotional spiritual practice. Nem lehet megkapni semmilyen nem odaadó lelki gyakorlattal. Jnana, yoga, you can be very religious, so many things. You can't get this any of those ways. Gyánával, jogával lehetsz nagyon vallásos, egyik sem fog ide vezetni. You can only get it by pure devotion. Csak is a tiszta odaadás által tudod elnyerni. And it has to be pure devotion that has taste and attachment. És olyan tiszta odaadásnak kell lennie, amelyben van íz és ragaszkodás. So Rupa Goswami says, without taste and without attachment, you cannot get bhava. Rupa Goswami azt mondja, hogy íz és ragaszkodás nélkül nem tudod megkapni a bhávát. You can't just jump. You can't jump from nishta to bhava. Nem tudsz a nistától felugrani a bhávához. You have to go through the stages of development. Végig kell menni a fejlődés különböző szintjein. You can't jump from being 10 years old to being 25 years old. Nem tudsz ugrani a 10 éves korból a 25 évesbe. Kids like to do that, but
it's not happened to date. A gyerekek van, hogy szeretnék ezt, de máig még nem történt. So even Krishna had to grow up. Még Krisnának is fel kellett nőnie. Of course, he only reached 16 years of age. Persze, ő csak 16 éves koráig nőtt fel. This is a sudurlabha. It's very rare and it's very difficult to achieve. Ez tehát egy nagyon ritka dolog, amit nagyon nehéz elérni. It is not an issue of just effort. És itt nem csak erőfeszítésről van szó. Although, of course, nothing in Krishna consciousness is an issue of just effort. Persze a Krishna tudatban semmi sem szól arról, hogy elég csak erőfeszítést tenni. There's always two ingredients. Mindig van két összetevő. One is effort and the other is mercy. Az egyik az erőfeszítés, a másik a kegy. Well, even young devotees learn how to appreciate Krishna's mercy. They say, oh yeah, that was Krishna's mercy. Még a fiatal bakták is megtanulják értékelni Krishna kegyét. Ó, igen, ez Krishna kegye volt. But this kind of mercy, Krishna doesn't give easily. De ezt a fajta kegyet Krishna nem adja könnyen. You really have to want it. Igazából akarnod You have kell. to want it badly. Nagyon kell akarnod. And one has to really qualify oneself for it. És képesítetté kell tenned magad rá. And then even when someone's very qualified, És még ha valaki nagyon képesített is, and even when you want it very badly, és még ha nagyon is akarja, he still doesn't give it még mindig nem adja. for a long time. Hosszú ideig. Krishna has his purposes. Krisnának megvan erre az oka. We may think that's not fair. Mi azt gondoljuk, hogy hát ez nem igazság. Anyway, but he's the one who's giving. De ő az, aki ad. And if we really, it's only when we really appreciate what it is that he's giving that he'll be willing to give it. Csak ha igazából értékeljük azt, amit adni akar, akkor lesz ő kész adni azt. So, you know, we're all perpetrators of a certain dynamic. Mindannyian egy bizonyos dinamikát követünk. As children, we really wanted something for our parents to get. Gyerekkorunkban, amikor nagyon akartunk valamit a szüleinktől. And then sometime after we got it, then it got discarded. És aztán megkaptuk, és akkor egy idő után így nem törődtünk vele. It wasn't appreciated. Félredobtuk, nem értékeltük. And then usually our parents got upset. És akkor általában a szüleink kibuktak. Because they knew the value, because they had to work for it. Mert ők tudták annak az értékét, mert nekik kellett megdolgozniuk And érte. we just received it because we're children and we don't work. Mi csak megkaptuk, és gyerekek vagyunk, és nem dolgozunk. So when we really appreciate the value of something, then Krishna will give it. We appreciate the value of this. Amikor ezt igazából értékeljük, akkor fogja Krishna adni. Now, Lord Chaitanya is talking about what is required to make this transition from conditioned life to transcendental life. Aztán az Úr Chaitanya arról beszél, hogy mi kell ehhez az átmenethez, a feltételekhez kötött állapotból a transzcendentális állapotba. This is transcendental life. Ez itt már a transzcendentális élet. And even if one has strong attachment for Krishna, that is still in the mode of goodness. És még hogyha valakinek erős ragaszkodása is van Krishnához, az is a jóság minőségében van. Maybe very exalted mode of goodness. Lehet, hogy egy nagyon emelkedett jóság, but still, mode of goodness means under the influence of the modes of nature. de a jóság minősége még mindig azt jelenti, hogy valaki az anyagi természet kötőerőinek So Lord hatása Chaitanya alatt áll. says that sadhana, when our sadhana is really infused with an intense desire for Krishna's lotus feet. Azt mondja az Úr Chaitanya, hogy amikor a szádana baktit áthatja ez a heves vágy elérni az Úr lótuszlábát. Now, what's the word infused in Hungarian? Áthatja. Áthatja, same. So infused means it just permeated, it just soaks right through. Tehát ez az áthatja, vagy átitatja, így teljesen benne ázik az ember. Practically it means day and night, awake or asleep. Ez azt jelenti, hogy éjjel-nappal, ébren és alvás közben One is obsessed. az ember így megszállott. Now this is called lobha. Ezt hívják lobhának. Or rather, if you have lobha, if you have greed,
this becomes very easy. Vagyis, hogyha van neked ez a lóbha, ez a mohóság, akkor ez nagyon könnyű. If one doesn't have greed, but one has a intellectual understanding of this, then you will have really had to learn to control your mind by this stage. Hogyha valakinek nincs ez a mohóság, de van egy intellektuális megértése ennek a fontosságáról, akkor igazából kontrollálnia kell az elméjét ezen a szinten. So that's all you're thinking about. Hogy erre gondoljál mindig. Obviously, there's a difference between thinking about something and desiring it from the heart. Nyilvánvalóan van egy különbség a között, hogy gondolok valamire, vagy szívből vágyok valamire. So one is the realm of Vaidhi Bhakti, and the other one is spontaneous devotion. Az egyik a Vaidhi Bhakti szintje, a másik a spontán odaadásé. In any case, if this is intense enough, Minden esetre, hogyha ez elég erős, this desire to attain Krishna is intense enough, then it should soften and melt the heart. tehát hogyha ez a vágy, hogy el akarom érni Krisnát elég erős, akkor ez meglágyítja és megolvasztja a szívet. And that softening and melting of the heart, it will transform your devotion into bhava bhakti. És a szív meglágyulása és megolvadása alakítja át ezt a sadhana bhaktit bhava bhaktivá. Now there are unstated things here still going on, which we'll come to. Itt vannak dolgok, amik nem lettek kimondva, amihez el fogunk jutni. But anyway, this is what Chaitanya Mahaprabhu said. De minden esetre ezt mondta Chaitanya Mahaprabhu. So, you know, for instance, if you've ever seen metal melted, so first it gets soft and then it becomes liquid. Hogyha láttatok érmét megolvasztani, akkor először puha lesz, és aztán folyékony lesz. Ice is a different stage. It just, you know, either it's water or it's ice. A jég egy kicsit más, mert az vagy víz, vagy jég. But other things are also like that. It's, you know, first something softens and then it melts. De más dolgokkal is van így, hogy először megpuhulnak, és aztán megolvadnak. Madhuseva grihita sneha. So this is the condition of the heart that Rupa Goswami describes. Ez a szív állapota, amiről Rupa Goswami beszél. And remember, we're talking about Nam Sankirtan. És emlékezzetek rá, hogy itt a Náma Sankirtanról beszélünk. Harinama eva kevalam. Harinama eva kevalam. Therefore, the time when we're chanting our rounds is the most important part of the day. Ezért az az időszak a napban, amikor a köreinket dzsapázzuk, a legfontosabb része a napnak. It's what we need to dedicate our full attention to. It really needs to be quality. Minden figyelmünket ennek kell szentelnünk, igaziból minőséget kell itt csinálni. And of course, when we talk about chanting Hare Krishna, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur points out, we're not talking about secondary names. És persze, amikor a Hare Krishna énekléséről beszélünk, vagy az Úrszent neveinek az énekléséről beszélünk, akkor nem a másodlagos nevekről beszélünk. Brahma, Ishvara, and so on. These names do not give love for Krishna. Ezek a nevek, hogy Brahma és Ishvara nem adnak Krishna iránti szeretetet. They give you liberation, but that's it. Adnak felszabadulást, de csak ennyi. Now there's a very beautiful verse in 11th canto. Is that? Van egy nagyon gyönyörű vers a 11. énekből. Does that go up on the board? Shuddhasattva is the first. Shuddhasattva is the first that goes. Okay. And this is 11.331. Ez a Srimad Bhagavatam 11.3.31-es verse. Navayogendra speaking. A Navayogendrák beszélnek. They say some of the most extraordinary things in the Bhagavatam. Ők a Bhagavatamban a legkülönlegesebb dolgokat mondják. Maybe the most quoted by acharyas. És talán ezeket a verseket idézik a legtöbbet az ácsáryák. This verse, I'm going to read it, and so try to follow, even though it's not on the board. Ezt a verset elolvasom, próbáljátok meg követni, bár nincs felírva. If you're looking for verses to memorize, which I hope you are.
Hogyha kerestek verseket, amiket memorizálhatnátok, remélem, hogy kerestek, akkor ez egy jó vers megtanulni. I don't know it. Én nem tudom. I have to admit. Be kell ismernem. Smaranta smarayantascha mithogha haram hari bhaktya sanjataye bhaktya bibrat ut pulukam tanum. I just always quote the third line. Csak a harmadik sort szoktam mindig idézni. Quoted it about 50 times in Sankalpa. Körülbelül 50-szer idézem a Sankalpában. But or maybe this is Krishna speaking. Lehet, hogy itt Krishna beszél. Anyway, we'll look it up. Here's the translation. De itt van a fordítás. The devotees of the Lord constantly discuss, and this talks about the development. Remember, we're talking about the transition from ruchi and asakti to bhava. Ne felejtsük el, hogy itt arról beszélünk, hogy van ez az átmenet a ruchiból és az ásaktiból a bávába. The devotees of the Lord constantly discuss the glories of the personality of Godhead amongst themselves. Az Úr baktái állandóan az Istenség személyisége dicsőségéről beszélnek egymás között. I'll continue. Thus they constantly remember the Lord and remind one another of his qualities and pastimes. Így állandóan emlékeznek az Úrra, és emlékeztetik egymást a tulajdonságaira és ketteléseire. In this way, by their devotion to the principles of bhakti yoga, the devotees please the personality of Godhead, who takes away from them everything inauspicious. Így módon a bhakti joga elvei iránti odaadásuk elégedetté teszik az Istenség személyiségét, aki minden kedvezőtlen dolgot elvesz tőlük. Being purified of all impediments, the devotees awaken to pure love of Godhead, and thus even within this world, their spiritualized bodies exhibit symptoms of transcendental ecstasy, such as standing of the bodily hairs on end. Minden akadálytól megtisztulva, a baktákban felébred a tiszta Isten szeretet, és így még ebben a világban a lelkivé vált testükön megnyilvánulnak a transzcendentális extázis szimptomái, mint például a borzongás. Just to go over a few elements of this verse. Hogy átmenjünk ennek a versnek néhány elemén. Just as sort of a reality check, is this what we're doing? Csak hogy így ellenőrizzük, hogy tényleg ezt csináljuk-e. So first we read about the sadhana. Tehát először a szádhanáról van szó. Constantly discuss about Krishna. Állandóan Krishnáról beszélgetnek. Check, how often am I actually talking about Krishna? Ellenőrizzük, hogy mi milyen gyakran beszélünk Krishnáról. Krishna's pastimes. Krishna ketteléseiről. Krishna looks like this. Krishna hogy néz ki. And Krishna is wearing peacock feather. És Krishna pávatollat visel. So constantly discussing Krishna. Állandóan Krishnáról beszélni. And he says thus. What's the result if you're constantly discussing Krishna? Mi az eredménye annak, hogyha valaki állandóan Krishnáról beszél? You remember him. Emlékszel rá. Then it becomes natural to remember him. Természetes lesz emlékezni rá. So therefore one is constantly remembering. És ezért az ember állandóan emlékszik. And reminding one another. És emlékeztetik egymást. So smaranta, smarayantascha. So either one is remembering or reminding others. Tehát itt ez a két szó azt jelenti, hogy emlékszik, vagy emlékeztet másokat. Now the key of the sadhana is what? Is ultimate. The key of the sadhana in this verse is not about becoming free from anarthas. És a szádhanának a kulcsa ebben a versben nem az, hogy az ember megszabadul az anartáktól. The key here is that by glorifying Krishna you please him. Itt a kulcs az, hogy Krishnát dicsőítve elégedetté teszed őt. And then it says that Krishna takes away everything inauspicious. És azt mondja, hogy akkor Krishna elvesz minden kedvezőtlen dolgot. So that ultimately we leave this idea of complete purification. Of course, not that we don't want to purify our hearts. Tehát akkor elhagyjuk ezt az elképzelést, hogy teljesen meg akarunk tisztulni. Persze akarjuk, hogy a szívünk teljesen tiszta legyen. But that it happens
but ultimately it will happen by Krishna's grace. De ez végső soron Krishna kegyéből fog történni. And you can't clean your heart as clean as Krishna can. És te nem tudod olyan tisztává tenni a szívedet, mint amennyire Krishna tudja tisztává tenni. Because he happens to be in there. Mert hogy ő ott van benne. And he's not as sort of nitpicky as we are about what should stay and what should go. És ő nem annyira válogat, hogy mi maradjon és mi menjen. So when Krishna is pleased, then he removes everything from the heart. Tehát amikor Krishna elégedett, akkor mindent eltüntet a szívből. Now, free from impediments, És akkor akadályok nélkül devotees awaken to pure love. a bakta ráébred az Isten szeretetre. Prabhupada uses this word love in different ways, and you have to, be tuned in to the context. Prabhupada ezt a szeretet szót többféleképpen használja, és ezért érzékenynek kell lenni arra, hogy mi a szövegkörnyezet. An uninformed reader may think, okay, well, someone just hops up to the platform of love of God. És akkor egy tájékozatlan olvasó azt gondolhatja, hogy hát akkor az ember csak így felugrik az Isten szeretethez. But no, it means that you awaken to love of God, which means you awaken to the first phase of love of God, which is this bhava bhakti. Nem, ez amikor itt felébred az Isten szeretet, ez az Isten szeretet első fázisa, ami a bhava bhakti. And says that their bodies become spiritualized. És azt mondja, hogy a testük lelkivé válik. Perhaps we'll get to that stage as to how the mechanism and the dynamic of that actually takes place. It's really very wonderful. Lehet, hogy el fogunk jutni odáig, hogy erről beszéljünk, hogy mi ennek igazából a mechanikája, hogyan történik, nagyon csodálatos. And then it says here, these transcendental ecstasy becomes manifest. És aztán azt mondja, hogy a transzcendentális extázis megnyilvánul. Okay. This transformation is the introduction or the connection with Krishna's internal potency. Tehát ez az átalakulás vagy kapcsolat a Krishna belső energiájával. And that is Krishna's Swarup Shakti. És ez Krishna Swarup Shaktiya. I have already mentioned that this already makes its presence known in the conditioned stage. Említettem már, hogy már ott van a jelenléte a feltételekhez kötött állapotban. Particularly with taste and attachment. Főleg amikor ott van az íz és a ragaszkodás. But now, when we come to this stage of bhava, that Swarup Shakti becomes really pervasive and very substantial. De amikor elérjük a bhava szintet, akkor ez a Swarup Shakti ez nagyon átható lesz és nagyon erőteljes. When at sunrise, it's light everywhere. Napkeltekor mindenhol van fény. It's not just only light where there's a light bulb burning. Nem csak ott van fény, ahol ég egy izzó. But it's weak light. De gyenge a fény. It's dim light. Alacsony fény van. It's not like midday. Nem olyan, mint délben. So it becomes at midday, it's very mature. Délben nagyon érett. So the internal potency becomes extremely intense at this prema or love of God. Tehát a belső energia nagyon intenzív, amikor a préma vagy az Isten szeretet megnyilvánul. So Lord Chaitanya then says, when ecstatic emotional stage intensifies, it's called love of God. And such love of God is the ultimate goal and the reservoir of all pleasure. Tehát az Úr Chaitanya azt mondja, hogy amikor ez az extatikus érzelmi szint felerősödik, Isten szeretetnek nevezik, ez a szeretet az élet végső célja, és minden gyönyör forrása. Bhaktivinoda Thakur, Srila Prabhupada quotes Bhaktivinoda Thakur to describe how this development or this transition takes place. Srila Prabhupada idézi Bhaktivinoda Thakurt, aki elmondja, hogy ez az átalakulás, ez hogyan történik. And what's interesting here is that Bhaktivinoda Thakur already points out that a devotee in the conditioned stage may develop a attraction towards a certain mellow of devotional service. És Bhaktivinoda Thakur arról beszél, hogy egy feltételekhez kötött helyzetben lévő bakta
kifejleszthet egyfajta vonzódást az odaadás egy bizonyos hangulata felé. And of course, when he comes to the transcendental platform, then it becomes very clear whether that relationship is really him or her. És amikor eléri a transzcendentális szintet, akkor ott válik világossá, hogy igazából ez a kapcsolat, ez valóban az övéje. So in Madhya Lila 23:14, you can look at this. A Madhya Lila 23:13-ban nézhetitek ezt a... You can find this very nice quote. Van ez a nagyon szép idézet. And I leave that to you. It's something that's worth a study. Érdemes tanulmányozni. I quoted it once, if not twice, in Sankalpa Kaumudi. Idéztem egyszer vagy kétszer a Sankalpa Kaumudiban. It's substantial because not just Bhaktivinoda Thakur, but then obviously Srila Prabhupada is also accepting the validity of conditioned devotees developing attachment for a particular mellow of devotion. Lényeges, mert itt nem csak Bhaktivinoda Thakur, de Srila Prabhupád is elfogadják ezt a tényt, hogy feltételekhez kötött baktáknak lehet vonzódásuk egy bizonyos rasszához, egy bizonyos hangulathoz. And as always, I think I can say as always. És mint mindig, Bhaktivinoda Thakur focuses that this mellow ultimately is in the mellow of Madhurya Ras. Arra összpontosít, hogy ez az íz, ez legyen a Mádurja rasa íze. And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur also in his Siksastakam, you will see, he makes the same statement. És fogjátok látni, hogy Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a Siksastakában ugyanezt a kijelentést teszi. So Chaitanya Mahaprabhu describes I'm just pointing at this verse, but actually it's not this verse, but Bhava Bhakti, according to its particular symptoms. Chaitanya Mahaprabhu a szimptomái alapján határozza meg a Bhava Bhaktit, és most erre a versre mutatok, de nem itt. And this is when he is speaking to Sanatana Goswami. Hanem amikor Sanatana Goswamival beszél. So he says the first stage of prema is known as bhava. Azt mondja, hogy a préma első szintjét bávának hívják. Where the 8 sattvika vikar, melynek során a 8 sattvika vikára, bodily transformations, testi átalakulás, such as standing of the hairs on end and crying, slightly manifest. Mint például a borzongás és a sírás enyhén megnyilvánul. So here, the reason I've cited this is just to emphasize again the qualitative difference between Bhava Bhakti and Prema. Azért idéztem ezt, hogy hangsúlyozzam a minőségi különbséget a báva és a préma között. First Lord Chaitanya says, he says, Premnastu. This is Pratamavastha. This is the first stage. Először is az Úr Chaitanya azt mondja, hogy ez az első szint. And it's characterized that these 8 sattvika bhavas or ecstatic symptoms manifest. És ez a 8 féle szátvika báva vagy extatikus szimptóma jellemzi. We sing in the morning, romancha, kampa, shruta, ranga bhava. So these are sattvika bhavas. Énekeljük ezeket a sattvika bávákat. And they are slightly manifest. És ezek enyhén megnyilvánulnak. So they're not manifest with great intensity, but by comparison to Prema Bhakti, their presence is modest. Nem nagy intenzitással nyilvánulnak meg. A Prema Bhaktihoz képest nagyon enyhén vannak jelen. Now you're noticing we're getting into certain technical territory. Látjátok, hogy itt elég technikai témakörbe lépünk. Although everything that we've done in Krishna consciousness is technical. Habár minden, amit csinálunk a Krishna tudatban, az technikai. Some of the technical things we already know. Now this may be something that's going into new frontiers. Bizonyos technikai dolgokat már lehet, hogy tudunk, most lehet, hogy egy új területre lépünk. Nectar of devotion is
meant to actually describe the details of all aspects of devotional service. Az odaadás nektárának a célja, hogy az odaadó szolgálat minden aspektusát leírja. And the great portion of it is dedicated to prema bhakti. És egy nagy része a préma bhaktiról szól. The greater portion. A nagyobb része. So there's the beginning portion is sadhana bhakti, then there's a short two chapters on bhava bhakti, and then the rest is all about prema bhakti. Az elején a sadhana bhaktiról van szó, aztán van 2 fejezet a bhava bhaktiról, és aztán a könyv további része az a prema bhaktiról szól. So yes, we do need to be familiar with these things. Tehát ismernünk kell ezeket a dolgokat. Which is sometimes a challenge when this is like not your language or it doesn't resemble your language. Tudnunk kell róluk, de van, amikor az a kihívás, hogy hát ez nem a mi nyelvükön van. So for instance, if you have Indian ancestry and you speak Hindi, Bengali, etc., these things are familiar. You can sort of understand what it's about. Hogyha valakinek indiai háttere van, bengáli, szanszkrit, hindi, akkor egy kicsit ismerősek ezek a dolgok. But when you're used to English or Hungarian, then you're memorizing something you don't even know what it means. De amikor az angolhoz vagy a magyarhoz szoktál, akkor itt memorizálsz valamit, amit nem is érted, hogy mit jelent. So it's easy for me to memorize something in English. Nekem könnyű megjegyeznem valamit angolul. For Hungarians to memorize something in Hungarian. A magyaroknak valamit magyarul. But in Sanskrit, that then becomes a double challenge. De ha szanszkritül van, akkor ez kétszeres kihívás. And the tendency to forget because or garble things because of the words themselves, you lose the meaning is increased. És így fokozódik annak az esélye, hogy elfelejtsük azt, vagy hogy így összemosodjanak a szavak. But principles we should know. De az elveket, azokat tudnunk kell. We should do them quite well. Jól kell tudnunk. That's where we want to go. Oda akarunk menni. You got to have a pretty good idea of where you want to go. Tiszta képednek kell lenni avval kapcsolatban, hogy hova akarsz eljutni. So that's why Srila Prabhupada did give us these books. Ezért adta Srila Prabhupada nekünk ezeket a könyveket. I'm just going to quickly turn to the end of Madhya Lila Chaitanya Charitamrita. Most a Chaitanya Charitamrita Madhya Lilájának a végére fogok menni. There's a verse there that van ott egy vers. Bit of a tongue twister for me, but so it's chapter 25, verse 265. 25. fejezet, 265. vers. Anyway, I don't know what he's doing, but that's not... Még nem kell. Még nincs ez. That was a false alarm over there. But this verse says, Krishna tattva, bhakti tattva, prema tattva, sar, bhava tattva, rasa tattva, lila tattva, ar. Translation. Krishna consciousness means understanding the truth of Krishna, the truth of devotional service, the truth of love of God, the truth of emotional ecstasy, the truth of transcendental mellows, the truth of the pastimes of the Lord. Ez a vers azt mondja, hogy a Krishna tudat azt jelenti, hogy megértjük a Krishnáról szóló igazságot, az odaadó szolgálatról szóló igazságot, az Isten szeretetről szóló igazságot, az érzelmi extázisról szóló igazságot, a transzcendentális ízekkel kapcsolatos igazságot és az Úr kefteléseinek igazságát. So, Srila Prabhupada said, this is what Krishna consciousness means. Tehát Srila Prabhupada így fordítja, hogy ezt jelenti a Krishna tudat. Truths means you should understand the fundamental underlying principles. Igazság azt jelenti, hogy értjük a lényeges, alapvető elveket. Who's Krishna? Kicsoda Krishna? What's bhakti?
Mi a bhakti? What's prema? Mi a préma? What's bhava? Mi a bhava? What's rasa? Mi a rasa? What's lila, Krishna's pastimes? És mi a lila, mi Krishna kezdelései? So this knowing these things constitutes Krishna consciousness. Tehát ezekről szóló tudás alkotja a Krishna tudatot. So now since we're talking about bhava, ask the question, what is it? És mivel a báváról beszélünk, tegyük fel ezt a kérdést, hogy mi az a báva? And Rupa Goswami explains in detail, as do his commentators. És Rupa Goswami részletesen magyarázza, úgy, ahogy akik magyaráznak mások is. That bhava is neither sadhana nor is it sadhya, neither is it perfection. Hogy a báva se nem szádana, se nem szádja, nem tökéletesség. Usually there's these two things, sadhana, sadhya. Általában erről a két dologról beszélünk. Van szádana és szádja. There's the process, there's the goal. Van a folyamat és van a cél. But it's not the process. De ez nem a folyamat. And it's neither the goal. És nem is a cél. So it's a category of its own. Egy különálló kategória. So it's neither, but it has the characteristics of both. Egyik sem, de mind a kettőnek a jellemzője megtalálható benne. Sadhana means you have to go through certain exercises in order to advance. A szádana azt jelenti, hogy bizonyos gyakorlatokat kell végezned annak érdekében, hogy fejlődj. The bhava bhakti, you have to do the same thing. Unless you do nava anga bhakti, unless you perform devotional service, you don't advance. Bhava bhakti is azt jelenti, hogy ha nem végzed az odaadó szolgálatot, a nava anga bhaktit, akkor nem fogsz fejlődni. And the activities appear to be the same. És a cselekedetek látszólag ugyanazok. Chanting, hearing, etc. Éneklés, hallás, stb. But there's more. De van több. So we already described that bhava bhakti is the dawning. It's the first sign of prema. Már beszéltünk róla, hogy a bhava bhakti az a hajnal, a préma első jele. So it does have prema. Tehát van benne préma. But it's dim, it's slight. De halvány, gyenge. The presence of the Swarup Shakti is limited. A Swarup Shakti jelenléte korlátozott. So it's not one or the other, but it has the characteristics of both. Tehát se nem az egyik, se nem a másik, de mindkettőnek a jellemzői megnyilvánulnak You benne. could say it's sadhana with prema. Mondhatnánk azt, hogy ez a szádana prémával. So, but what acharyas like to use is also this, that it is the bud of the flower of prema. Az ácsáryák szeretik használni ezt a kifejezést, hogy ez a préma virágának a bimbója. Because, you know, it's very clear, a flower starts off with being a little seed. Mert ugye nagyon nyilvánvaló, hogy egy virág úgy kezdődik el, hogy van egy kis mag, and it sprouts, aztán kihajt, and then so you have this bud, és aztán van ez a bimbó, but it's lacking form, or at least it's lacking full-fledged form. It lacks aroma, it lacks, and you don't really know what its shape is. De nincs meg ott a teljes formája, nincs ott az illat, nem tudod, hogy pont hogy fog kinézni. So, and prema is when that flower opens up. És a préma az, amikor ez a virág kinyílik. But this is a flower. De már ez is egy virág. Although it's not a flower. Ha bár nem egy virág. So it's this bud of the flower of hanem a virág bimbója. And Chaitanya Mahaprabhu then explains to Sanatana Goswami. És Chaitanya Mahaprabhu magyarázza Sanatana Goswaminak. So Krishna Rati Gadda Haila Prema Abhidhan Krishna Bhakti Rasara E Stai Bhava Nam. When affection for Krishna becomes deeper, one attains love of Godhead and devotional service. Such a position is called Stai Bhav, permanent enjoyment of the mellow of devotional service to Krishna. Amikor a Krishna iránti vonzalom elmélyül, az ember Isten szeretetre tesz szert az odaadó szolgálatban. Ezt a helyzetet nevezik Stai Bhávának, amely a Krishnának végzett odaadó szolgálat ízeinek állandó élvezetét jelenti.
I mean, I read Nectar of Devotion a few times, and then once I really studied it very, very carefully. Egy párszor olvastam az odaadás nektárját, és egyszer nagyon figyelmesen tanulmányoztam. And it's very difficult to follow. És nagyon nehéz követni. And I realized one of the issues, one of the problems is the language. És rájöttem, hogy az egyik probléma az a nyelv. English. Az angol. And every other. És minden más nyelv. There are just no corresponding words, which means no corresponding concepts for things that are in Nectar of Devotion. Nincsenek megfelelő szavak, mert nem léteznek azok a koncepciók nekünk, amik az odaadás nektárjában vannak leírva. And so Prabhupada, for instance, this word sthāyi bhava. Mint például van ez a szó, hogy sthāyi bhava. Sthāne stitā shrutigatan. So you can't translate it. Nem lehet lefordítani. So this one word, sthāyi, Prabhupada says, permanent enjoyment of the mellows of devotional service to Krishna. You have to give a whole sentence. Ezt az egész egy szót Prabhupád olyan sok szóval mondja, egy egész mondatot kell mondani, hogy a Krisnának végzett odaadó szolgálat ízeinek állandó élvezete. Which is, it's obvious that it's a mystery to us, because here no one's interested in self-realization. Természetes, hogy ez számunkra egy misztérium, mert itt senkit nem érdekel az önmegvalósítás. And even if they're religious, they hardly know anything about what it means actually, who I am. És még hogyha vallásosak is az emberek, alig tudnak valamit arról, hogy mit is jelent, hogy ki vagyok én. My eternal personal identity. Mi az én örök személyes identitásom? So, I'd mentioned earlier Bhaktivinoda Thakur's statement about attraction towards a particular relationship with Krishna. Korábban említettem Bhaktivinoda Thakur kijelentését a Krishnával való örök kapcsolattal kapcsolatban. Now here Lord Chaitanya defines bhava bhakti as being this sthāyi bhava, when your eternal relationship becomes fixed. Itt az Úr Chaitanya definiálja azt a bhava bhaktit, amikor az örök kapcsolatod már szilárd. Not necessarily well defined. Nem feltétlen van jól körülhatárolva. In fact, it's not well defined. Sőt, nincs jól körülhatárolva. But it's there. De ott van. Just like, when children are born, then here's a boy, here's a girl. De amikor a gyerekek megszületnek, akkor itt van egy fiú, itt van egy kislány. They're going to change. Fognak változni, as they grow up. Ahogy nőnek fel. But well, of course, nowadays that's not even a given anymore, that they're going to stay a boy and a girl. Persze, manapság már az sem adott, hogy valaki fiú vagy lány fog maradni. But generally, in an average world, de általában egy ilyen átlagos világban, little baby, he grows up and he's going to develop, but he's still going to be in the same gender. Egy gyerek fel fog nőni, és aztán fog változni, de még mindig marad a neme. So this final clarification of what we call our swarup or spiritual identity starts to really manifest. Tehát igazából ez, hogy mi a mi svarupánk, vagy az örök identitásunk, ez itt kezd megnyilvánulni. So write this down with this word sthāyi bhava, S-T-H-A-Y-I. Írjátok le ezt a szót, hogy sthāyi bhava, S-T-H-A-Y-I. This is what you are. This means what you are. Ez azt jelenti, hogy ami vagy. Because we are going to do a little study of other bhavas as well, another 4 different type of bhavas. Mert fogunk egy kicsit tanulmányozni más 4 másik bhávát is. Now, just in case you got confused, how all of a sudden we went from 1 bhava to 5 bhavas. És hogyha összezavarodtál volna amiatt, hogy lett az 1 bhávából 5 bháva. This is 2 usages of the same word. Itt 2 használata van ugyanannak a szónak. Here is the stage of bhava. Itt a bháva szintjéről van szó. This sthāyi bhava, it means that a stage of ecstasy or existential identity.
A sztái báva pedig azt jelenti, hogy az extázis szintje, vagy az identitás, az egzisztenciális identitás. And there are other types of ecstasies. És vannak különféle extázisok. This is the stage of ecstasy, and within that stage of ecstasy there are different types of ecstasies. Tehát ez az extázis szintje, és az extázis szintjén belül vannak különféle extázisok. Okay, now we can go to the board. And here is a verse that devotees may also like to memorize. És itt van egy vers, amit szintén memorizálhatnak a bakták. And this is Rupa Goswami's definition of Bhava Bhakti. És itt Rupa Goswami definiálja a Bhava Bhaktit. So here's the verse: Shuddha Sattva Visheshatma Prema Suryam Susamyavak Ruchibish Chittamasrinya Kriddaso Bhava Yuchate. When devotional service is executed on the transcendental platform of pure goodness, it is like a sun ray of love for Krishna. At such a time, devotional service causes the heart to be softened by various tastes, and one is then situated in bhava, emotion, meaning the stage of bhava. Amikor az odaadó szolgálatot valaki a tiszta jóság transzcendentális szintjén végzi, az olyan, mint a Krishna iránti szeretet napsugara. Ilyenkor az odaadó szolgálat különböző ízekkel lágyítja meg az ember szívét, ő maga pedig a báva, az érzelem állapotában van. Okay, I'm just trying to be aware how we're doing time-wise, so that at least we get half the way through this class. Próbálok figyelni, hogy állunk az idővel, hogy legalább a feléig eljussunk annak, amit terveztem. So here we have, well, I can't see there anyway. Here we have this terminology, Shuddha Sattva Visheshatma. Tehát itt van ez a kifejezés. And devotees know what Shuddha Sattva is. És a bakták tudják, hogy mi az a Shuddha Sattva. This is different than the Sattva Gun or the mode of material nature. This is Shuddha Sattva. Ez más, mint amikor az anyagi természet minőségében a sattváról beszélünk. Ez Shuddha Sattva. Transcendental goodness. Ez a transzcendentális jóság. This word Vishesha is translated here as distinguished. És ezt a szót, hogy visésa, itt úgy fordítják, hogy megkülönböztetett. Well, I don't know what the Hungarian is, but the distinguished in English sense of the word distinguished means that it's special. Tehát itt ez a visésa szó, ez azt is jelenti, hogy ez különleges, rendkívüli. So here, when devotional service now comes to the platform of pure goodness, you rise to the spiritual platform. Tehát amikor a tiszta jóság szintjét elérjük, akkor elérjük a lelki szintet. And this becomes like a ray of love for Krishna. És ez olyan lesz, mint a Krishna iránti szeretet sugara. And here the softening of the heart, which we've spoken about. És itt van ez, hogy meglágyul a szív, amiről már beszéltünk. Actually, this Vishesh refers to a combination of two different aspects of Krishna's internal potency. Ez a Vishésa igazából Krishna belső energiájának két aspektusára utal. Bhaktivinoda Thakur says it like this. Bhaktivinoda Thakur így mondja. That says this Bhava Bhakti. Azt mondja, hogy van a Bhava Bhakti. That it consists of the rays of the sun of prema. Azt mondja, hogy ez a préma napjának a sugaraiból áll. And the rays of the sun of Krishna's beauty. És Krishna szépségének a napjának a sugaraiból. And just unpack that a little later. Ezt később egy kicsit ki fogom fejteni. So what happens, and we'll talk about this the next time, is how it is that someone makes this transition, or this transition takes place
from asakti to bhava. És majd fogunk beszélni legközelebb arról, hogy hogyan történik ez az átlépés az ásaktiból a bhávába. But Shuddha Sattva Visheshatma. So somehow this Shuddha Sattva, this Krishna's Swarup Shakti, internal potency, it enters the heart of the devotee. De valahogy ez a Shuddha Sattva, ez a Swarupa Shakti belép a bakta szívébe. Now where it comes from, it could come from a multitude of places. Hogy honnan jön, jöhet különböző helyekről. But and it enters only into the heart of a devotee who has attachment for Krishna. És csak annak a baktának a szívébe lép be, akinek van Krishna iránti ragaszkodása. It doesn't enter into the heart of a person without attachment. Nem lép be a szívébe egy olyan személynek, akinek nincs ragaszkodása. That attachment now becomes transformed. De ez a ragaszkodás átváltozik. Attachment becomes transformed to love. A ragaszkodásból szeretet lesz. It takes love to transform us, to actually give us love. A szeretet tud transformálni minket, szeretetet adni. And we'll talk about this a little later. Where is that love? Kicsit később fogunk erről beszélni, hogy hol van ez a szeretet. Technically, it resides in Krishna's eternal associates. Igazából Krishna örök társaiban lakik. So when we speak about hearing about Krishna's pastimes, Tehát amikor arról beszélünk, hogy hallani Krishna kezdteléseit, we hear about Krishna's interaction with his devotees. Akkor arról hallunk, ahogy Krishna a baktáival viszonoz. In the sense of our development of Krishna consciousness, one could say that the role of Krishna's associates for us is more important than that of Krishna. Mondhatnánk azt is, hogy Krishna társaival való kapcsolat fontosabb, mint az ő szerepük fontosabb, mint Krishna szerepe. More important because we're not going to become Krishna. Fontosabb, mert belőlünk nem lesz Krishna. We're not going to become another God. Nem leszünk egy másik Isten. But we can become another associate. De lehetünk Krishnának egy másik társa. And how we become other associate means we need to actually lock in to what goes on in their hearts. És ahhoz, hogy Krishna társaival váljunk, ehhez nagyon be kell kapcsolódnunk oda, hogy mi van az ő szívükben. And they have to be willing to share what they have in their hearts with us. És nekik pedig hajlandónak kell lenni megosztani velünk azt, ami a szívükben van. And when they share just one sun ray of what's in their hearts, then that will transform our heart. És amikor csak egy sugarát megosztják annak, ami a szívükben van, az át fogja formálni a szívünket. And that's what Bhava Bhakti is. És ez a Bhava Bhakti. This transformation. Ez az átalakulás. So how do we get that? How do we get them to share their love? És akkor hogyan tudjuk elérni azt, hogy megosszák velünk az ő szeretetüket? One thing is we hear and chant about them. Az egyik dolog, hogy hallunk és beszélünk róluk, We think about them, gondolunk rájuk, and then we serve them. és szolgáljuk We őket. satisfy them. Elégedetté tesszük So on one őket. side are the activities of chanting and hearing, Tehát az egyik oldalon ott van az éneklés és a hallás, and the other is this sankirtan, this preaching. és a másik pedig a sankirtan, a prédikálás. So you have all of these eternal associates Itt vannak ezek az örök társak, there. They're there in their form as practicing devotees, ők itt vannak a gyakorló bakta formájukban, by which they've come to preach and spread Krishna consciousness. amiben jöttek prédikálni és terjeszteni a Krishna tudatot. If they're pleased and they're willing to share what they have in Krishna's towards Krishna and Chaitanya Mahaprabhu, then you get it. Ha ők elégedettek és hajlandók megosztani azt, amit Krishnával vagy Chaitanya Mahaprabhuval kapcsolatban éreznek, akkor megkapjuk. So this is shake your head sideways or up or down if you don't understand or you understand. Bólogassatok, vagy rázzátok meg a fejeteket, hogy értitek, vagy ezt nem értitek. It's not obviously love just doesn't come from nowhere.
Nyilvánvaló, hogy a szeretet az nem jön a semmiből. And we're used to, falling in love, falling out of love, but that's just a word. És megszoktuk, hogy szerelmesek leszünk, és aztán kiábrándulunk And valakiből. it's a sentiment or an emotion, but it's not what real love is. De ezek csak szavak, ez nem igazi szeretet. So love is a commodity. It's like money. You can't just make it happen somewhere. You can't just print it. A szeretet, mint a pénz, nem egy olyan dolog, amit lehet csak így So you nyomtatni. got to get it from people who've got it. Valakitől kapod, akinek van. So they're the ones who have love for Krishna. Ők azok, akiknek van Krishna iránti szeretete. Krishna has a different type of love. He has a love towards his devotees. Krishnának másféle szeretete van, Krishnának bakták iránti But we want szeretete the van. love that devotees have for Krishna, De mi not azt the devotees have. Azt a szeretetet akarjuk, amit a bakták éreznek Krishna iránt. So somehow or another, we need to be able to get close to our acharyas, to get close to Krishna's associates. Ezért valahogy a közelébe kell kerülnünk az ácsárjáknak, hogy közel kerüljünk Krishna társaihoz. And that's the secret of getting us off this conditioned stage and bring it to the transcendental stage. És ez a titok, hogy a feltételekhez kötött állapotból átkerülhessünk a transzcendentális állapotba. So a sakti attachment is a emotion. It's a pure emotion, as pure as it gets in modes of nature. Az ászakti, ez a ragaszkodás, ez egy tiszta érzelem, ami annyira tiszta, amennyire a kötőerők alatt tiszta lehet. And this becomes transformed by the touch of this ray of the sun of love of Krishna. És a Krishna iránti szeretet napjának, a sugarának az érintésétől ez az, ami transformálódik. And at that point what happens is that the devotee, right now, you may notice we are in the material world. És ami történik, az lehet, hogy észrevettétek, de itt vagyunk az anyagi világban. But when this happens, the devotee is transformed. De amikor ez történik, akkor a bakta átváltozik. So when electricity comes on one end of the wire, it's everywhere. Amikor az elektromos áram megérinti a zsinórnak az elejét, a vezetéknek az elejét, akkor az egész elektromos áram, So tehát when az we say egészet that viszi. this ray of love of God touches the heart, Tehát az Isten szeretet sugara megérinti a szívet, it goes everywhere. mindenhova megy. And that's what makes the ecstasy. We'll come És to that sometime. így jön az extázis, majd eljutunk oda is. What actually that prema does to the different parts of the body, to the ingredients of the body. Hogy ez a préma igazából mit tesz a test különböző részeivel, a test elemeivel, But the first összetevőivel. thing that happens is that you become, spiritualized. We've used that word a lot, it's nothing new. Tehát az egyik dolog, ami történik, hogy lelkivé válsz, ezt a kifejezést sokszor használjuk. But now it means you're lifted out of the material world and you're in the spiritual world. De itt most ez azt jelenti, hogy ki vagy emelve az anyagi világból, és bekerülsz a lelki You're világba. not in the Maya Shakti, you're in Krishna's Swarup Shakti. Abban az értelemben, hogy nem a Mája Shakti hatása alatt állsz, hanem Krishna Swarup Shaktijának a hatása Technically, alatt állsz. you're standing on, there are three, you know that. So Ladini, Sandini, Sambit. These are the three elements of this Krishna spiritual potency. Tehát tudjátok, hogy Krishna lelki energiájának van ez a három aspektusa, Ládini, Sandini, Samvit. So the Sandini defines our existence. I'm no longer defined by the material energy, I'm defined by the spiritual energy. A Sandini határozza meg a létünket. Most már nem az anyagi energia hatása alatt vagyunk, hanem a lelki energia hatása alatt vagyunk. And then Shuddha Sattva Visheshatma. Shuddha Sattva Visheshatma means, and the combination of this Samvit and Ladini, they actually then fine-tune our material identity. És ez a Shuddha Sattva Visheshatma azt jelenti, hogy a Ládini és Samvit Shakti finomra hangolja az identitásunkat.
And we'll talk a little more about that later. Majd erről lesz szó később. So this Bhava Bhakti, we already got one word for it. It was called Sthayi Bhava. Tehát amikor a Bhava Bhaktiról beszélünk, már volt egy kifejezés, amiről volt szó, ez a Sthayi Bhava. It's also called Surya Prema. That it's also a pencil of the sun of love of Godhead, or Premamsu, just a little beam of love. Úgy is hívják, hogy a préma napjának egy sugara. Sthayi Bhava and Rati. És úgy is hívják, hogy Rati. So Srila Prabhupada acharyas tend to be very free with the use of these words. Srila Prabhupada és az ácsáryák nagyon szabadon használják ezeket a szavakat. Which also have multiple meanings. Amelyeknek szintén több jelentése van. Which is okay if we're smart. Ami jó, hogyha okos az ember. And you know, people who were hearing Srimad Bhagavatam and so on, they were very smart. És azok az emberek, akik a Srimad Bhagavatamot hallgatták, nagyon okosak voltak. They have very deep foundational knowledge, and they understand things well in the context. Nagyon mély megalapozott tudásuk volt, mindig értették, hogy most milyen szövegkörnyezetbe kerül valami elő. So that's why it's important to know this Krishna Tattva, Bhakti Tattva, Prema Tattva, Sar. So to actually know all these different tattvas. Ezért fontos ismerni mindezeket a tatvákat. So, Bhava Bhakti therefore is also known as Rati. It's the dawning of prema. Tehát a Bhava Bhaktit Ratinak is nevezik, ez a prémának az alkonya. And it is a slight manifestation of these ecstatic symptoms. És itt enyhén megnyilvánulnak ezek az extatikus szimptomák. It really limited appearance. Egy nagyon korlátozott megjelenésük van. And at the same time, and now I'm repeating myself, but I think it's necessary, it melts the heart. És ugyanakkor ismétlem magam, de azt gondolom, hogy szükséges, megolvasztja a szívet. I've heard many devotees say, I'm hard-hearted. Sokszor hallottam már baktáktól, hogy azt mondják, hogy kemény szívű vagyok. So, but this is what melts the heart. You know, you can go to a counseling session, so many things, you can't melt your heart like that. It requires love to melt the heart. Tehát itt erről van szó, elmehet az ember ilyen tanácsadókhoz és annyi helyre, de semmi nem teszi ezt. Szeretetre van szükség ahhoz, hogy megolvadjon a szív. And we see that. We even in the material sphere, we see how, you know, even very people who are very, say, gangsters, even they have love for their children. És látjuk ezt még az anyagi világban is, hogy még hogyha valaki egy gangster, akkor is szereti a gyerekét. And they act completely different with their children than they do, who knows, people that they're robbing. Someone else's children. Egész máshogy viselkednek a saját gyerekeikkel, mint azokkal, akiket kirabolnak valaki másnak a gyerekeivel. So, but these symptoms, they then manifest in their fullness with prema. As prema develops, it isn't like all of a sudden going from here to there. They also manifest in strength. És ahogy a préma megnyilvánul, nem úgy van, hogy ugrik az ember innen oda, hanem ez is így fokozatosan nyilvánul meg, és ugyanígy ezeknek a szimptomáknak az ereje is fokozódik. So here are three that Chaitanya Mahaprabhu emphasized: Nayanam Galadashudaraya, Vadanam Gadagadarudharigira, Pulakernichampapukada. Itt ezt a hármat hangsúlyozza az Úr Chaitanya. These tend to be, even amongst the 8, the most prominent ecstatic symptoms. Még a 8 közül is ez a 3 a legfőbb extatikus szimptóma. There is sort of the most common. A leggyakoribbak. So we talked a little about what bhav is. Try to explain how it is it is the final arrival of prema within the heart that actually changes our existential status. Tehát beszéltünk arról, hogy mi is ez a báva, amikor végre megérkezik a préma a szívbe, ami megváltoztatja az egzisztenciális helyzetünket.
Now let me talk a little about what the effect of bhava is. Most egy kicsit beszéljünk arról, hogy mi ennek a bávának a hatása. And we're definitely only going halfway. I'm on page 8 out of 21. Biztos, hogy csak a feléig fogunk eljutni, most a 8. oldalon tartok a 21-ből. And this has, well, yeah, of course, we had introduction, but we usually do. Persze volt bevezetés is, de azt mindig szoktuk csinálni. So, once again, what I explained before, that this bhava, this prema, this exists in Krishna's associates. Tehát ahogy már említettem, ez a báva, vagy ez a préma, ez Krishna társaiban létezik. And it comes from there. És onnan jön. May come through other different venues. Jöhet különböző utakon át. Like Krishna's holy name. Például Krishna szent nevén át. It may come from bhava itself within our hearts. Jöhet a szívünkben lévő bávából. It may come from Krishna. Jöhet Krishnától. It may come from spiritual master. Lelki tanítómestertől. There's so many ways in which it can come. Sokféleképpen érhet el minket. But that's its generally its origin and yes, its origin, Genesis. De ez általában az eredete, ahonnan származik. And I'm making that point now. It's not manifesting from within our mind. És ezt azért hangsúlyozom, mert nem az elménkből nyilvánul It's meg. not another way of thinking. Ez nem egy másfajta It's gondolkodásmód. not that if you act in a different way, it's going to happen. Nem úgy van, hogy hát, hogyha máshogy viselkedsz, akkor majd ott lesz. It's mercy. Ez kegy. And until that mercy comes, thinking and acting is meant to qualify us for mercy. És amíg nem ér el ez a kegy, addig a gondolkodás és a cselekvés, az képesít bennünket arra, hogy elnyerjük ezt a kegyet. But it appears in the mind. De megjelenik az elmében. And what appears to have happened is, I chanted Hare Krishna in the right way, and all of a sudden it's there. És úgy tűnik, mintha az történne, hogy megfelelő módon énekeltem a Hare Krishnát, és akkor hirtelen ott volt. Now, you know, in Brihad Bhagavatamrita, Srimati Radharani sends Gop Kumar, and she says, go deliver this Brahmin. Ja, a Brihad Bhagavatamritában Srimati Radharani mondja Gopakumának, hogy menj és mentsd meg ezt a Brahmanát, szabadítsd fel. Gop Kumar is standing in front of the Brahmin, and he's telling him this whole, or they're sitting, and telling him his whole life story. És Gopakumár ott ül a Brahmana előtt, és elmeséli az egész élettörténetét. So don't expect that that's going to happen, that necessarily all of a sudden Subal is going to appear in front of you and sort of embrace you, and then you'll know now it came. Ne gondoljátok, hogy veletek is ez fog történni, hogy akkor egyszer csak Subal ott ül előttetek, beszél, megölel benneteket, és akkor megvan. It comes, but it appears within the mind, and therefore the appearance is, or it seems like, that my sadhana gave rise to bhava. Jön, megjelenik az elmében, és úgy tűnik, mintha a szádanánk eredményeképpen értük volna el a bávát. But it's not possible, because the mind is a material thing. De nem lehet, mert az elme egy anyagi dolog. And this is spiritual thing. Ez egy lelki dolog. So material things don't give rise to spiritual things. Anyagi dolgokból nem lesz lelki dolog. You got to get a spiritual thing from a spiritual place. A lelki dolgot a lelki helyről kell megkapni. So, and those are the spiritual people. És ők a lelki személyek. So this idea, and I can't get into it in detail, but I'm just repeating it, is we sing it in the morning. Guru mukha padmavakya chitte te kariya aikya. Nem tudok részletesen belemenni, de ismétlem ezt, amit reggelente éneklünk. Chitte te kariya aikya. How our consciousness becomes one with Krishna, with Guru, with associates, how our consciousness becomes one with them, because when our consciousness becomes one, then it takes on the characteristics. Hogy a tudatunk hogyan válik egyé Krishnával, a Guruval, Krishna társaival, mert hogyha ez történik, akkor vagyunk úgy kapcsolatban Krishnának a társaival. You know, you take
you take one container of water Fogsz egy edény vizet, and you start cleaning something in it. és elkezdesz benne tisztítani valamit. With that same water, you're only going to get this thing only so clean. Ugyanezzel a vízzel csak egy bizonyos szintig tudod megtisztítani ezt a dolgot. I mean, the water gets dirty. Mert a víz bepiszkolódik. So the dirty water doesn't get something clean. És a piszkos vízzel nem lehet valamit tisztítani. Of course, that's not so easy to convince devotees that Persze, erről nem olyan könnyű meggyőzni a baktákat, hogy ez doesn't így work van. and you can't clean floors with dirty water. Hogy nem lehet mondjuk padlót piszkos vízzel mosni. They keep trying after so many years. Újra és újra próbálkoznak annyi év után. But it requires some other fresh water. Hanem, hogy kell hozzá újra friss, So tiszta the víz. point is, it has to come from somewhere else. Ami máshonnan jön. So this Chitte Koriya Aikya, to make our consciousness, Krishna consciousness means we're connecting with Krishna and everything that's to do with Krishna. Tehát, hogy a tudatunkat egyé tesszük. A Krishna tudat azt jelenti, hogy kapcsoljuk a tudatunkat mindenhez, ami Krishna és Krishnával kapcsolatos. So this is I'm explaining this here, that then we see that therefore our mind become one with the mood of Krishna's associate by always thinking about them. Ezt azért mondom, mert ez, hogy egyé válik a mi elménk Krishna társának egy hangulatával, ez azáltal történik, hogy mindig gondolunk rájuk. So now, here bhav has become the cause. Tehát itt a báva volt az ok, In other words, it appears to be the cause of itself. vagyis, hogy a báva az oka saját magának. Well, now, bhav is also the effect. De a báva az a hatás is. If you're confused now, there's more to come. Hogyha most össze vagy zavarodva, akkor még ennél lesz több. Here is the effect. This is effect. Itt van a hatás, ez már a hatás. This is the effect of bhava. Ez a báva hatása. But we're not only not using the same words, but it's also made of bhava. Nem csak, hogy ugyanazokat a szavakat használjuk, hanem ez is bávából van. So, bhava is effect. The symptoms are also an effect. A báva tehát a hatás, az extatikus szimptomák egy hatás. I'm saying this because the Acharyas say it. Azért mondom ezt, mert az ácsárják mondják. And even if not now, but perhaps later when you review your notes and so on, or this becomes a book you can study. És még ha nem is most, de hogyha majd újra átolvassátok a jegyzeteiteket, vagy hogyha lesz egy könyv ebből a szemináriumból, akkor majd tudjátok tanulmányozni. So bhava is the cause by which it becomes manifest. A báva az ok, amiből megnyilvánul. But it also manifests all kinds of other symptoms, and therefore it's also effect. De maga a báva megnyilvánít különböző szimptomákat is, tehát hatás is. So, in physics or chemistry, either something's a cause or something's an effect, but something isn't both cause and effect. A fizikában ugye ez úgy szokott lenni, hogy valami vagy az ok, vagy a hatás, nem az, hogy ugyanaz a dolog az ok és a hatás. Now, here it's both. Itt viszont mind a kettő. So, the ecstatic symptoms, the conduct becomes then the effect of that bhava. Tehát az extatikus szimptomák, a viselkedés, az ennek a bávának a hatása. In short, everything's spiritual. Tehát röviden minden lelki. Because the cause is spiritual, the effect is spiritual. Mert az ok lelki és a hatás lelki. Spiritual means bhava. Lelki azt jelenti, hogy báva. And of this effect, in order to perceive an effect, you have to know it. És ahhoz, hogy észlelni tudj egy hatást, kell ismerned azt. Right? I mean, so you have to be aware of it. So what is it that makes you aware? Tudatában kell lenned, és mitől leszel As tudatában? I pointed out, it's that Shuddha Sattva Visheshatma, that Samvit Shakti, that's by which you know. Mondtam, hogy a Sudasattva Visétasátma a Samvit Shakti által fogod tudni, So megismerni. this Samvit Shakti enables us to know things, A Samvit Shakti teszi lehetővé, hogy ismerjünk and dolgokat, ultimately it is what enables us to know Krishna. és teszi lehetővé azt is, hogy ismerjük Krishnát.
And we are aware of, for instance, tears in the eyes. Tudatában vagyunk például annak, hogy könnyek vannak a szemünkben. And you also experience the emotion that corresponds to them. De tapasztalunk egy érzelmet is, ami ehhez kapcsolódik. And that experience is made possible by the pleasure potency. És ez a tapasztalat, ez a gyönyörada energia által And that's the ladini. nyilvánul meg, ami a ládini. So a devotee's existence now is based on this Sandhini Shakti, that's Krishna's existence potency, that's why everything exists. Tehát a bakta léte ezáltal a Sandhini Shakti által nyilvánul meg, ez Krishnának a fenntartó energiája, ami által minden létezik. And things are known by his Samvit Shakti, and things are enjoyed by his Ladini Shakti. És az ő Samvit Shakti által lehet megismerni dolgokat, és a Ládini Shakti által lehet élvezni vagy megízlelni dolgokat. And bhava is what you received. You received this gift of this ray of love of God that all of a sudden transforms your existence in this way. A báva pedig az, amit kaptál, megkaptad a szeretet napjának a sugarát, ami így transformál. And Srila Prabhupada points out that these three potencies have their corresponding material equivalent. They have their equivalent in the material realm. És Srila Prabhupada rámutat arra, hogy ennek a három potenciának megvan az anyagi megfelelője. So the abhas or the shadow of this Sandhini Shakti is by which the material world exists. A Sandhini Shakti árnyéka az, ami által az anyagi világ létezik. We know things by the shadow of this Samvit potency. A Samvit potencia árnyéka által tudunk megismerni dolgokat. And we enjoy by the shadow of the Ladini potency. És a Ládini potencia árnyéka által élvezünk dolgokat. But now it's tamasoma, jyotigama. Now we come out of the shadow and come into the light. De most kijövünk az árnyékból, és a fénybe jövünk. So this may be the last part that I'm going to go through. I think it's important to grasp, and is very enlightening. És ez lesz az utolsó rész, amiről ma beszélünk, mert fontos, hogy ezt így be tudjuk fogadni, és így megvilágosodjunk tőle. This talks about the anubhavas. És itt az anubávákról lesz szó. And we're still talking about what is bhava. Még mindig arról beszélünk, hogy mi a báva. And what does bhava do to you? Mit tesz veled a báva? So anubhava means, here in the general sense, it says that which is a consequence of getting bhava. Anubáva itt azt jelenti, hogy az, ami a báva elnyerésének a következménye. So, as we mentioned, this Premamsu, this ray of love, enters into the heart, which actually is no different than the mind. Ahogy már említettük, a szeretetnek a sugara belép a szívbe, amit mondtunk, hogy nem különbözik az elmétől. So we all have experience of emotions in the material realm. Mindannyiunknak van tapasztalata arról, hogy érzelmeink vannak az anyagi világban. So they exist within the mind. Ezek Say az the elmében heart léteznek. sounds more romantic, but it's the same thing. Azt mondjuk, hogy a szívben, mert ez romantikusabbnak hangzik, de ez ugyanaz. There's no such thing as the heart in the definition of the subtle body of the living entity. Amikor az élőlény finom testét definiáljuk, akkor a szívről nincsen szó. It's just there's the ego and the mind and the intelligence. Van ego, elme és So intelligencia. these are this is what really makes up our heart. Our heart really is our ego. Ez alkotja a szívünket, ami igazából az egónk. So, but when this bhava comes, then it fills the mind or the heart with emotion. Amikor jön ez a báva, akkor megtölti a szívet, az elmét odaadással. And now, for those who are into pranayama, És most azoknak, akik kedvelik a pránájámát, finally the pranas have some value. végre a pránának van valami értéke. Because those pranas
apane, jugvati panam, prana pranam, tatapade. These are the different airs within the body. They carry this emotion throughout the body. Mert ezek a különböző életlevegők szállítják az érzelmet a test különböző részeibe. So bhav doesn't just stay in the mind. Tehát a báva nem marad csupán az elmében, It actually saturates the entire body. hanem áthatja, átitatja az egész testet. So emotion spreads throughout the body. Az érzelem az átjárja az egész testet. That emotion may activate things or not, but it goes everywhere. Ez az érzelem vagy aktivál dolgokat, vagy nem, de mindenhova eljut. So like electricity, it just goes through the whole wire. Mint az áram, végigfut a vezetéken. You just touch it in one place, but it goes everywhere. Egy helyhez hozzáérinted, és végigfut a vezetéken. So, first place it hits is your limbs. Az első dolog, ahova eljut, azok a végtagok. People experience that. The music starts to play. Az emberek ezt tapasztalják, hogy megszólal a zene, Your heart starts to move. akkor a szíved megmozdul, Your feet start to dance. és a lábaid elkezdenek You want to táncolni. dance. You get up and Táncolni dance. akarsz. It becomes, I mean, even this in the material world, this is going on. Még az anyagi világban is ez történik. Now, this is what happens under the influence of ecstatic devotion. És ez történik az extatikus odaadás hatása So, alatt is. One performs voluntary activities. Az ember önkéntesen cselekszik. Like, I feel blissful, all of a sudden I want to start singing. Mint hogy mikor az ember így boldognak érzi magát, akkor énekelni I akar. want to sing. Énekelni akarok. So I feel an ecstasy, so I start chanting Hare Krishna. Ha extázis érzek, akkor elkezdem énekelni a Hare Krishnát. Or dancing. Vagy táncolni. Or other things. There are these 8 Vagy más sattvika dolgokat. Ott van ez, bhavas. ez a 8 szátvika bháva. So this is voluntary activities that one enacts when the parts of the body become stimulated. Tehát ez egy önkéntes cselekvés, amikor így stimulálva vannak a test különböző részei. And this is as the bhava and the emotion that bhava causes. Remember that there's cause and effect. There's bhava has come, but now it brings into effect certain feeling, and that feeling spreads everywhere. Tehát ez a báva okoz bizonyos érzelmeket, emlékezzetek rá, hogy a báva az ok is, megérkezik, és akkor van egy hatása is. And then person moves the different organs of the body. Aminek a része az, hogy az ember a különböző testrészeit mozdítja. And some of these sometimes may be voluntary, some may be involuntary. Lehet, hogy van közte olyan, amit önkéntesen tesz, van, amit pedig nem. And we'll just touch on those next week. Majd jövő héten beszélünk erről röviden. So the tongue, the eyes, and so on, you know, when all of a sudden starts to search out the scent of Krishna's body. A nyelv, a szemek, amikor az ember elkezdi keresni Krishnának az illatát. Ecstasy heightens the functioning of all of the senses. Az extázistól felfokozódnak az érzékszerveknek a Knowledge működés. acquiring senses, working senses, what to speak of the mind. A tudásszerző érzékek, a cselekvő érzékek, az elméről nem is beszélve. But the bhav continues to spread. De a báva az tovább terjed. So it also spreads through, well, what are the senses made of? És akkor hova megy? Miből vannak az érzékek? Earth, water, fire, air, ether. Föld, tűz, víz, levegő, éter. It actually goes down to the elemental level. Egészen az elemi szintre megy. It changes the body. Megváltoztatja a testet. So bhav goes down to the very elemental stage, and then it may cause other types of involuntary things to take place. És így a báva eléri egészen ezeket az elemeket, és egy ilyen önkéntelen cselekvést is kivált. So when it touches water, the water element in the body, and most of our body is made of water. Amikor megérinti a víz elemet, és ugye a testünk nagy része az a víz elemből áll, Nailam galadashruvare, then you cry.
akkor sírsz. That crying we do now in the material world. Csináljuk ezt a sírást itt az anyagi világban is. Now this is a different type of crying. De ez egy másfajta sírás. And this is brought about. You don't plan to cry. It happens as the effect of that emotion actually touches these elements and activates these elements. Nem tervezed a sírás, hanem ez az érzelem megérinti ezeket az elemeket, és ez annak a következménye, hogy sírni kezdesz. Now it's not like all of a sudden, you have a sieve and you pour water in it and water comes through all the holes. Nem arról van szó, hogy van egy szűrőd, és akkor beleöntesz vizet, és akkor a lukokon folyik ki a víz. So it's not that, all of these ecstatic symptoms start going on at the same time in an uncontrollable way. Nem arról van szó, hogy mindezek a szimptomák egyszerre történnek egy ilyen kontrollálhatatlan módon, but they're being orchestrated. hanem így vezényelve vannak. Who orchestrates? Ki vezényel? Bhava orchestrates also. Báva a karmester. Bhava is also the cause. Ő az ok is, Not just the effect. nem csak a hatás. What happens, when it happens, to what extent, everything is being manifest by that bhava bhakti. Tehát, hogy mi, mikor és hogyan történik, mindent a bhava bhakti irányít. So you can see that this emotion, this premam su, this love of God, it goes through, it permeates and saturates the entire body. Lehet látni, hogy ez a préma amsú, ez áthatja az egész testet. And that's what we mean by spiritualized body. És ezt jelenti azt, hogy lelkivé vált test. It still looks the same. Ugyanúgy néz ki, Just like, a sponge with water, not water, it's still, from a distance at least, it looks the same. mint hogyha van egy szivacs, ami teli van vízzel, vagy amiben nincsen víz, messziről ugyanúgy néz ki. Obviously, if you lift it up, you have different effect. Persze, ha fölemeled, akkor más a hatás. But I'll give one example. For instance, we use this example of iron rod in the fire. Mondok egy példát, amit szoktunk használni, amikor egy vasrudat tűzbe teszel. Iron is sort of grayish and then it goes red. A tűz az ilyen szürkés színű, és akkor vörössé válik. But there's aluminum, De van az alumínium, which is a metal Prabhupada said we should not use. ami egy olyan fém, amivel kapcsolatban azt mondta Prabhupád, hogy ne használjuk. Contaminating, it's poisonous. Szennyezett, szennyező, mérgező. But aluminum is in a metal that when it's hot, you can't tell. De az alumínium egy olyan fém, hogy amikor forró, nem látszik rajta. You can bring it just before melting and you can't tell the difference between that and the cold aluminum block. Lehet, hogy már az olvadás előtti állapotban van, de ugyanúgy néz ki, mint a hideg alumínium. So this is also like that. Ez is ilyen. But the devotee's body becomes spiritualized. De a bakták teste lelkivé válik. And this is a permanent transformation. És ez egy állandó, tehát hogy egy maradandó változás, nem egy ideiglenes átmeneti. Ez állandó, örök. There may be all kinds of other things, variations going on. Tehát már úgy marad az ember. Lehet, hogy vannak más változások. But it's permanent. De ez már marad. So this is the effect of bhav. This is these things that I try to go over, these are the commentaries of Jiva Goswami and Vishwanath Chakravarti Thakur on Bhakti Rasamrita Sindhu. Tehát ez a báva, és amiről itt beszéltünk, ezek Jiva Goswaminak és Vishwanath Chakravarti Thakurnak a magyarázataiból van a Bhakti Rasamrita Sindhuhoz. And I sympathize. It's not easy to just sort of grasp. És együttérző vagyok, hogy ezt nem könnyű megérteni. It requires study, but I think that picture comes across that how we how do we what is it that we're singing? Chitete Koriya Aikya. How we receive this mercy or these blessings from
Krishna, ultimately it's Krishna's mercy. Tehát ezt tanulmányoznia kell, és ahogy énekeljük ezt a Csittétikori ajkját, hogy végső soron ez Krishna kegye, ami átjön, and how it actually enters into the heart of the devotee and from there transforms his whole existence. és belép a bakta szívébe, és transformálja az egész létét. And the transformation of that existence is what brings about a certain type of conduct, which we'll talk about next week. És ahogy ez a létezés transformálódik, ez magával van egy bizonyos fajta viselkedésmódot, amiről majd a jövő héten lesz szó. Symptoms. Extatikus szimptomákat. And identity. És identitás. Sthai bhava. Sthai bhavát. This is now, I know I'm not this body. Itt most már tudom, hogy nem ez a test And I know what it means to be a servant of Krishna. Tudom, hogy mit jelent Krishna szolgájának And lenni. I also know what my particular identity with Krishna is. És azt is tudom, hogy mi az identitásom Krishnával kapcsolatban. Generally. So it's, as much as we have conditioning here in the material sphere, általános módon értem, és úgy, ahogy itt az anyagi közegben van egy feltételekhez kötöttségünk, that fades, disappears. Ez elhalványul, eltűnik. And we become conditioned by the spiritual potency. És a lelki energia köt minket feltételekhez. Either one or the other. We're very small, so either we give ourselves to one or the other. And this is what happens, this complete reprogramming from this program to this program. Mivel nagyon parányiak vagyunk, ezért vagy ebben az állapotban vagyunk, vagy ebben az állapotban, és ami történik az az, hogy át vagyunk programozva. Ebből a programból kerülünk ebbe a programba. It's that programming is I guess a good example. You take a computer and you stick in one program and it behaves one way. Programozás ez egy jó példa, mert hogyha fogsz egy számítógépet, és akkor beleteszel egy programot, akkor egy bizonyos módon működik. And then you put in another program, and then it does something else. És amikor egy másik programot teszel bele, akkor más csinál. Behave somewhere else. So similarly, our programming completely changes. Hasonló módon a programozásunk az teljesen más. You have to want it. De ezt kell akarni. And then somehow or another we have to attract the programmers. És valahogy vonzanunk kell a programozókat. To get reprogrammed. Hogy újra programozzanak minket. Okay, we will continue next week. Folytatni fogjuk a jövő héten. We're more or less halfway there. Körülbelül a felénél tartunk. And we'll talk about the actual symptoms of this Bhava Bhakti. És majd a Bhava Bhaktinak a szimptomáiról lesz szó. And then we'll also sort of touch on what are the other 4 bhavas. És majd lesz szó arról is, hogy mi a másik 4 bhava. Vibhav, Anubhav, Sattvika Bhav, Sanchari Bhav, Vyavachari Bhav. And in addition to the Sthai Bhava, a Sthai Bhava mellett ezek. You could look up Nectar of Devotion between now and then and get a little more detail. A jövő hét folyamán a következő lecke előtt megnézhetnétek ezeket a kifejezéseket az odaadás nektárjában, hogy egy kicsit jobban értsétek a részleteket. They're described in Chaitanya Charitamrita also. A Chaitanya Charitamrita is leírja ezeket. But Prabhupada gives lots of examples. Prabhupada sok példát mond. And anyway, we'll continue. There's a lot there, but the main emphasis is on what the behavioral or what the conduct of someone who is at the stage of bhav is. És folytatni fogjuk, és még nagyon sok mindenről lesz szó, de itt a fő dolog az, hogy hogyan viselkedik főképp egy olyan személy, aki rendelkezik a bhávával. And although this verse refers to ecstatic symptoms, but actually those ecstatic symptoms are not the main indicator of bhava. És ha bár ez a vers extatikus szimptomákról szól, nem ezek az extatikus szimptomák a bhávának a fő jelzői. I wonder why devotees have to be in there. They're getting translation, or they're hearing some other language in there? I have no idea.
There's Hungarians over there. Why they don't come in here? Okay, so thank you all very much, everyone here. It was very well, very good audience, and Hare Krishna to everyone out there, and we will continue next week. Nem tudom, hogy miért vannak a bakták a könyvtárban, lehetnének itt bent is, hogy ha magyarul van, akkor is, magyarul értenek. Although next week, right after class, I have to go to the dentist. De nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmét, folytatni fogjuk a jövő héten, de a lecke után közvetlenül megyek fogorvoshoz. Hare Krishna. Jai Srila Prabhupada ki jai. Shri Shri Ram. Dali Tai Vijay Gouranga ki jai.